Hare Krishna, everybody. Hare Krishna mindenkinek. Okay, now that's going. That's going. Greetings to all of our guests. Köszöntjük a vendégeinket. From outside of Krishna-völgy. Krisna-völgyön kívül. Nyugodtan vettem. We've shifted sitting arrangement. Ez így jobb, nem? Átrendeztük az ülésrendet. Ez most így jó, ugye? 25 years 25 év. sort of came around to realizing that the sun's not going to move from over there in the morning. Rájöttünk, hogy a nap nem fog onnan elmenni reggelente. So maybe we should move. Lehet, hogy nekünk kellene. It doesn't challenge the devotees to go to sleep with the sun in their eyes. Hogy ne legyen egy kihívás a baktáknak, hogy elalszanak, mert a szemükbe süt a nap. So this is, I think this will be an improvement. Now you got the sun on your back. Azt hiszem, hogy ez segíteni fog, hogy a hátatokat süti a nap. We're not supposed to be sitting with our backs to the sun. Nem kellene háttal ülnünk a napnak. It's an offense. Ez egy sértés. Just like it's an offense to sit with the back to the deities. Mint ahogy sértés háttal ülni a murtiknak. We always need to turn a little to the side, to the deities, to Prabhupada. Kicsit forduljunk oldalra, murtik, Something Prabhupada. that, and now I am speaking to also devotees outside of Krishna-völgy, devotees still don't quite get that you're not supposed to have your back to Prabhupada. És ezt a Krisna-völgyön kívüli baktáknak is, hogy nem szabadna a hátunkat Prabhupádnak fordítani. And we should tell guests when they're there, no harm. All they need to do is just turn a little. És szóljunk a vendégeknek is, hogyha ez előfordul, csak egy picit el kell fordulniuk. Hare Krishna. Well, I guess before starting, we need to just remember for a second, offer condolences to His Holiness Pantrajangri Prabhu. Mielőtt elkezdjük, egy picit emlékezzünk őszentsége Pankajangri Prabhura. Not condolences too, because he's gone, but our condolences to everyone who is connected still with him, that he has now left our association. A részvétünket nem Pankajangri Prabhunak akarjuk kifejezni, hanem azoknak a baktáknak, akik amiatt szomorúak, hogy elhagyta a társaságunkat. He's not the only one. Nem ő az egyetlen. I spoke with some other two brothers this week also, whose father also departed. A héten beszéltem két testvérrel, akiknek az édesapja szintén elment. He's only 50 years old. Csak 50 éves volt. And refused to go to hospital. És nem volt hajlandó kórházba menni. Stayed at home, depended on Krishna. Otthon maradt, és Krishnára bízta I was in magát. Vrindavan. Most a Vrindavanban. And in India especially, things are very bleak. Indiában nagyon szomorúak a dolgok. But and it's not the only place. There are other places. És nem ez az egyetlen hely, más helyeken is. Of course, the whole situation in the world, COVID aside, is pretty bleak also. Persze a Covidon kívül is az egész világon szomorú a helyzet. Which raises the question, who's the one that's well off? The ones who are alive or the ones who have passed away? Ami felveti a kérdés, hogy igazából ki az, aki jobban jár, azok, akik életben maradnak, vagy akik elmennek. Especially we're talking about the Vaishnavas. Főleg ugye Vaisnavákról beszélünk.
Vaishnava's passing is always gives a guarantee of going to Krishna. A vaisnavák eltávozásakor mindig garantált, hogy Krisnához mennek. Good practicing Vaishnavas. A jól gyakorló vaisnavák. So it's a time of change, time of happenings in the world. Most így a változások ideje van, a történések ideje van a világban. This week we don't have any Nitya Seva to report. Ezen a héten nincs Nitya Seva, amiről beszámolhatnánk. I don't know, perhaps devotees are waiting for Akshaya Tritiya, which is next Friday. Lehet, hogy a bakták az Akshaya Tritijára várnak, ami következő pénteken lesz. My computers will be on for those who are registering for Nitya Sevas. Nem értettem, my computer? Will be on. Hogy a számítógépen be lesz kapcsolva azoknak, akik szeretnének jelentkezni. So Akshaya Tritiya on the 14th. Tehát 14-én lesz Akshaya At least Tritiya. that's 14th here, maybe different day elsewhere. Legalábbis itt 14-e az, lehet, hogy máshol más a dátum. And for a cardinal question that is posing, that's challenging devotees, is what's happening at Nishinga Chaturdasi here in New Rajadam. És a bakták egyik fontos kérdése, hogy mi lesz Nisimha Csaturdasin Új Vrajadámban. And now the final answer is what happened last year. És most a végső válasz az, hogy az lesz, ami tavaly volt. It's a online festival. Egy online fesztivál lesz. There will be, like for instance here, whoever is here, the local devotees, but that's all. A helyi bakták lesznek itt, de csak ennyi. And just request devotees cooperation. És kérem a bakták együttműködését. And once things really sort of open up further, és amikor a dolgok továbbiakban még jobban kinyílnak, and hopefully they will, és remélhetőleg kifognak, and which means not just nationally but internationally. Ami azt jelenti, hogy nem csak nemzetileg, de nemzetközileg is. Then there's talk about having just a special Holy Name Festival. Akkor beszélünk róla, hogy lenne egy különleges Szent Név Fesztivál. Janmashtami, Radhastami will be uniquely celebrated. A Janmashtami és Radhastamit különlegesen megünnepelnénk. Janmashtami Festival, we will be having the first sannyas initiations. Janmashtami lesz az első szanyászavatás. I mean Hungarian. Magyarországon. Well, not the Magyarok. first. Not the first. Nem az első, de the first for this generation. Az első ennek a generációnak. Very exciting. Nagyon izgalmas. So that's about the festival, and as last year it was very, I think, very well received. Nishinga Chaturdasi Festival, so we're going to also do our best to do things nicely. Tehát ennyit erről. Tavaly azt hiszem, hogy nagyon jó fogadtatása volt a Nisimha Chaturdasi Fesztiválnak, és próbálunk az idén is mindent szépen csinálni. And May 30th you can expect, yes, it's May 30th. May 30th you can expect good weather. Május 30-án számíthatok rá. Virtually good weather. Virtuálisan jó idő. Lastly, just want to thank donations to two individuals before we move on. És mielőtt tovább megyünk, azért szeretnék köszönetet mondani adományokért. And one is Trilokátmának. and another is Vilmi András. És Venyige? Vilmi András. Vinumi András. That's what I got. Hare Krishna. Thank you all very much. And Yadu, tudod követni a harmóniumon, a Krishna Krishna, hey?
Hát, hogyha nem, akkor nem. De hogyha... Okay, so let us begin by chanting. Ja, ups. Caitanya Mridanga. Krishna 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 Hey. Krishna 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 Hey. Krishna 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 Rakshama. Krishna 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 Pahima. Rama Raghava Rama Raghava Rama Raghava Raksharam. Krishna Kesava Krishna Kesava Krishna Kesava Pahima. Krishna Kesava Krishna Kesava Krishna Kesava Pahima. Hey Krishna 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 Hey. Krishna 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 Hey. Jayam Vishnupat Paramahansa Parabhakachaya Sutra Satsi Srimad Charanaravinda Bhaktivinoda Goswami Maharaj Srila Prabhupada Ki Jai. Om Vishnupat Srimad Bhaktisiddhanta Saraswati Goswami Maharaj Prabhupada Ki Jai. Ananta Koti Vaishnavinda Ki Jai. Namachari Shri Das Thakur Ki Jai. Shri Rup Sanatan Bhatta Raghunath Shri Jiva Gopala Bhatta Raghunath Sad Goswami Prabhu Ki Jai. Prem Ghosh Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sri Gaur Bhaktivinoda Ki Jai. Radha Krishna Gopinath Cham Kunda Radha Kunda Giri Govardhana Ki Jai. Shri Shri Radha Shyam Ki Jai. Mathura Vrindavan Ki Jai. Srimati Purnadhamani Ki Jai. Gangamai Munmai Ki Jai. Tulsi Devi Bhakti Devi Ki Jai. Shri Harinam Sankirtan Ki Jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. Jai Srila Prabhupada Ki Jai. Okay, here on the map you see where we've gone from and where we're going to. Itt a térképen látjátok, hogy honnan indultunk és hova megyünk. Now, today we're going to go as far as Śrī Raṅgam. Ma Rangaksétráig, Śrī Raṅgamig fogunk elmenni.
And most likely we will not finish everything at Śrī Raṅgam. És valószínűleg nem fogunk mindent befejezni Śrī And I Raṅgamban. will leave that till next week, Azt a jövő hétre hagyom, which may mean that we may have a shorter class next week. ami azt jelenti, hogy lehet, hogy egy rövidebb lecke lesz jövő héten. I don't know, but it's either that or I don't have a class on Sunday because Friday, Saturday we have those little videos filming. Vagy ez lesz, vagy nem lesz lecke, mert pénteken és szombaton a kis videókat forgatjuk. And I just can't prepare for everything. És nem fog tudni készülni mindenre. But I think we'll have plenty of material for next week, so you can expect that we are continuing next week. De azt hiszem, hogy van elég előkészített anyag a jövő hétre is, és tudjuk folytatni a jövő héten. Know for sure at the end of this class. A lecke végén fogjuk biztosra tudni. And it's not going until 11. És nem fog 11-ig tartani, Our time. a mi időnk szerint. So it's a long way. Tehát ez egy hosszú út. Where's the picture of India? Just to see in perspective what it is. There was another one in the PDF. It was there, which had all of India on it. It wasn't it? They're all sections. Okay. Anyway, I just wanted to show how far we've gotten up to now. Csak meg akartam mutatni, hogy eddig mennyit haladtunk. Now, last week I spoke about the influence of Sri Caitanya Mahaprabhu's beauty. Múlt héten Caitanya Mahaprabhu szépségének a hatásáról beszéltem. And I'm sorry I sort of rushed at the end. I would have needed probably at least an hour to finish properly. Elnézést, hogy egy kicsit elsiettem a végét, kellett volna legalább még egy óra, hogy szépen befejezzem. Anyway, I didn't want to extend things and I didn't want to continue this week. Nem akartam annyira elnyújtani, és nem akartam, hogy még ezen a héten is ezt But folytassam. understandably, Caitanya Mahaprabhu's beauty is endless. De érthető, hogy Caitanya Mahaprabhunak a szépsége határtalan. And the week before that, I wasn't well, so we're going back to continuing 3 weeks ago. És egy héttel azelőtt pedig nem voltam jól, úgyhogy most visszamegyünk egészen 3 héttel ezelőttre. Or 2 weeks, depending on how you count. Vagy hát 2 héttel attól függ, hogy hogy számolsz. And we had finished, what did we finish? We did Siddhavata, and we finished with the Brahman. És a brāhmaṇával fejeztük be. The Ramnam Brahman. Rámanáma brāhmaṇával. And that was a very important, it was a very important sangha and lesson, which is actually going to continue throughout Caitanya Mahaprabhu's travels. És ez egy nagyon fontos szanga, és egy nagyon fontos tanítás volt, ami folytatódni fog Caitanya Mahaprabhu utazásai során. And I'll emphasize that a little more. És ezt fogom egy kicsit jobban hangsúlyozni. But basically, Lord Caitanya is converting everybody. De alapvetően az Úr Caitanya mindenkit megtérít. He's converting anyone who's convertible. Megtérít mindenkit, aki megtéríthető. And that's not like a convertible car, but a convertible. És ez nem olyan, mint ez a nyitható tetejű autó, hanem hogy aki megtéríthető. It means Mayavadis, Buddhists, demigod worshippers, Vaishnavas. Tehát ez azt jelenti, hogy majavádi, buddhisták, félistenimádók, vaisnavák. And this is what we're going to be coming across, particularly that Lord Caitanya is converting or bringing Vaishnavas, even pure devotees of other sampradayas over to Gaudiya Sampradaya. És azt fogjuk látni, hogy Caitanya Mahaprabhu még a
azokat a vajsnavákat is, akik más szampradájához tartozó tiszta vajsnavák, őket is megtéríti a Gaudiya vajsnavizmushoz. And we'll talk about why that is. És fogunk beszélni arról, hogy ez miért történik. And therefore it becomes an example for us as well. És így egy példa lesz a számunkra is. So right now we are going to Vṛddhakāśī. Tehát most Vṛddhakāśība fogunk menni. Although the arrow points at Tirumala, but it's close by. Another map? It's earlier, but the arrow's wrong. It's this one, but it's Śrī. It's supposed to point to Śrī. I have Vṛddhakāśī here, and the arrow is in the wrong place. The arrow's in the wrong place. Yeah. Yeah, it should be on Śrī. Yeah, you see right beside Tirumala, there's that Śrī. Well, that's where the arrow should be pointing at. Tehát a nyílnak Śrī kellene mutatni a Tirumala mellett. Okay. And this Vṛddhakāśī, this is on the bank of a river, Manimukha. Ez a Vṛddhakāśī egy Manimukha nevű folyónak a partján található. And it's also known as Kala or Kala. Anyway, it's known as Kala Hastinapur. Hastipur. It's a current name, so I'm not sure. Uh-huh. Tehát ez a mostani neve az, hogy Kála Hastipura, vagy Kalá Hastipura. Must have something to do with elephants. Lehet, hogy az elefántokhoz kapcsolódik. Anyway, it's Hasti. Hasti. There's a temple. This is the temple of Lord Shiva over there. Ott van egy Úr Shiva templom. It's one of the many Lord Shiva temples that Caitanya Mahaprabhu visits. Ez egyike azoknak az Úr Shiva templomoknak, amiket Caitanya Mahaprabhu meglátogatott. Which he dances and chants and manifests his Shakti or potency. Ahol táncol és énekel és megnyilvánítja a Shaktiát vagy a potenciáját. The unique feature of this temple, aside from whatever the history of the deity is, ennek a templomnak az egyik egyedi vonása túl azon, ami a Murtinak a története, is that Ramanujacharya's cousin Govinda, he lived in this temple for many years and he passed away over here. Hogy Ramanujacharya unokatestvére Govinda itt élt, és sok-sok évig, és itt hagyta el a testét. Interesting that Govinda was a Vaishnav and yet he worshipped this deity. I don't know whether he worshipped it also with other deities or whether this was his main Ishta. Érdekes, hogy Govinda egy Vaishnava volt, és ezt a Murtit imádta. Nem tudom, hogy más Murtikat is imádott-e, vagy ő volt a fő istája. And I remember our tour is not a travelogue, but it's really to explore Lord Chaitanya's relationship with his devotees. És emlékezzetek rá, hogy itt a szemináriumunk nem egy úti kalauz, hanem az Úr Chaitanyának a baktáival való kapcsolatát próbálja feltárni. And how he makes people into devotees. És hogy hogyan tesz másokat baktákká. Although that said, we're going to go to some wonderful places today. De azért ma el fogunk menni nagyon csodálatos helyekre is. COVID or not, it was a remarkable India. Covid vagy sem, India nagyon csodálatos. It's still wonderful now, and it was also then. Most is csodálatos, és csodálatos volt akkor is. Okay. Govinda Bhatta was the cousin of Ramanujacharya. Govinda Bhatta Ramanujacharya unokatestvére volt. And one feature of his relationship with Ramanuj is that he saved Ramanuja's life. És az egyik jellegzetessége a kapcsolatának Ramanujával az, hogy megmentette Ramanuja életét.
Now Kaviraj Goswami had already told us that we are going into Ramanuj or Sri Vaishnav territory. Kaviraj Goswami már mondta nekünk, hogy mi most Ramanuja vagy a Sri Vaishnavák térségébe megyünk. On the other side of India, we will get more into Madhvacharya's territory. India másik oldalán inkább Madhvacharjának a területén leszünk. More or less all of South India, between Madhvacharya, Ramanujacharya, there are the dominant, certainly the dominant Vaishnavas. De Dél-Indiának a területein főleg Ramanujacharya és Madhvacharya követői vannak. Now, Ramanujacharya went to Gurukula. Ramanujacharya Gurukulába ment. And the local guru happened, his name was Yadava Prakash. És a helyi gurút úgy hívták, hogy Yadava Prakash. He happened to be a Mayavadi. Aki egy Mayavádi volt. And Ramanuj Acharya is an incarnation of Lakshman, Lord Balaram. Ramanujacharya Lakshmannak, az úr Balarámnak az inkarnációja. So obviously he's very much a Supreme Personality of Godhead. Nyilvánvalóan ő az Istenség legfelsőbb személyiségét képviseli. So he and Ramanuj, over the years, the Guru and Ramanuj were constantly at odds. És így a Guru és Ramanuja között folyamatosan nézeteltérések voltak. Nonetheless, and it's very interesting that even though the Guru was a Mayavadi, because Ramanuj had accepted him, therefore he remained very faithful. Tehát érdekes, hogy annak ellenére, hogy a Guru egy Mayavádi volt, mivel Ramanuja elfogadta őt, ezért nagyon hűséges maradt. Up until this time, up until the stage where his guru is willing to kill him. Egészen addig a pontig, amíg csak nem a guruja hajlandó volt megölni őt. Now I use the word guru in parentheses. És itt idézőjelbe teszem a guru szót. Obviously. Nyilvánvalóan. But Yadava Prakash was so pained by this constant friction that his disciples recommended, well, why don't we go on Tirtha Yatra, and then when we're far away from home, then we'll kill Ramanuj. És Yadava Prakást annyira kínoszta ez az állandó feszültség közöttük, hogy a tanítványai felvetették, hogy miért nem megyünk el Tirtha Yatrára, és amikor elég messze vagyunk, akkor megöljük Ramanuját. Anyway, that's the kind of guru and God brothers you don't want. Ilyen fajta gurut és Isten testvéreket nem akar magának az ember. And so they left. They were going to go off to I can't remember where. Maybe it was Varanasi, Kashi. They were going to go to Kashi. És akkor Káshiba akartak menni. And so they hatched a plan in secret that at nighttime while Ramanuj was sleeping. És akkor szőttek egy ilyen titkos tervet, hogy majd éjszaka, miközben Ramanuja alszik. Of course, it was questionable whether they were going to be able to kill Ramanujacharya. Ezt ugye kérdéses volt, hogy meg fogják-e tudni ölni Ramanujacharya. But anyway, Govinda overheard it. Minden esetre Govinda meghallotta ezt. And he went to Ramanuja and he told him, this is the plan, you should leave. És akkor oda ment Ramanujához, és mondta neki, hogy nézd, ez a terv, menj el. So he left. Ramanuj left and he wandered around in the night, and then after that for days he wandered in the jungle. És akkor Ramanuja elment, és éjszaka így vándorolt, és aztán ment a dzsungelbe. Finally he came across, or a hunter and his wife found him. Végül egy vadász és a felesége megtalálták őt. And they guided him here to És this ide temple. vezették. To this temple. Ehhez a templomhoz. As it turned out, the hunter and the wife was actually Lord Shiva and Parvati. Aztán kiderült, hogy a vadász és a felesége valójában az úr Shiva és Parvati voltak. So of course, Sri Vaishnavas really revere Govinda.
Persze a Sri Vaisnavák nagyon tisztelték Govindát, He became a disciple of Ramanujacharya. aki Ramanujacharya tanítványa lett, And therefore that worship of, or that appreciation of Govinda goes on. úgyhogy az Úr Govindának Govindának az értékelése az folytatódik. So a question comes up, well, for whom did Lord Caitanya come here to the temple? Tehát felmerül a kérdés, hogy Caitanya Mahaprabhu kiért jött ide ehhez a templomhoz? Come to Lord Shiva, or come to show respect to Govinda? Az Úr Sivához jött, vagy azért, hogy a tiszteletét ajánlja Govindának? Certainly he came to offer his respects to both. Biztos, hogy mind a kettőnek a tiszteletét ajánlott. And sort of a question came up in my mind is that seeing this type of love and concern for an expansion of Lord Nityananda, Felmerül bennem ez a kérdés, hogy látva ezt a fajta szeretetet az Úr Nityananda egy kiterjedése iránt, did Caitanya Mahaprabhu want to come and actually give blessings to Govinda? hogy akar-e az Úr Caitanya eljönni, hogy áldásait adja Govindának? In other words, we know Lord Caitanya blessed a lot of living entities. Tudjuk, hogy az Úr Caitanya nagyon sok élőlényt megáldott. Did he bless deceased living entities? De vajon megáldott-e olyan élőlényeket, akik már eltávoztak? He certainly also saw the samadhis of other Vaishnavas. Kétségtelen, hogy látta más Vaisnavák szamádiait, meglátogatta. In any way, Caitanya Mahaprabhu came here. Minden esetre Caitanya Mahaprabhu idejött. And so we should also understand that he is very pleased by service rendered to Vaishnavas. És tudnunk kell, hogy őt nagyon elégedetté teszi, amikor Vaisnaváknak szolgálatot végzünk. And I think this is one of the two unique features that Caitanya Mahaprabhu took from Ramanuja Sampradaya. És azt hiszem, hogy ez a két egyedi tanítás, amit Caitanya Mahaprabhu átvett Ramanujacsáryától. Service to Vaishnavas. A szolgálat a baktáknak. This is something that His Holiness Radhanath Swami Maharaj very much emphasizes. Ez az a dolog, amit őszentsége Radhanath Maharaj nagyon hangsúlyoz. So from there, Caitanya Mahaprabhu went to another place called Vṛddhakāśī. És innen Caitanya Mahaprabhu egy másik helyre ment, amit úgy hívnak, hogy we left Vṛddhakāśī. We went to another village from Vṛddhakāśī. Elnézést, tehát elment Vṛddhakāśīból, és egy másik faluba ért. And the residents there were Brahmins. És az itt élők brāhmanák voltak. Now you come across this quite a lot in Caitanya Charitamrita, where there's a village of Brahmins. És ezt sokszor látjuk a Caitanya Charitamritában, hogy van a brāhmanák faluja. In Varnashram, a city was divided according to the Varnas. A Varnashramban a várost a varnák szerint osztották fel. Brahmins lived here, Kshatriyas lived here, Vaishyas lived here, Shudras lived here. So everyone lived in a different place. Így a különböző varnák különböző helyeken éltek. And of course that has multiple reasons. Ennek több oka van. One is for association. Az egyik a társulás. Like association is important. Fontos a hasonló személyekkel való társulás. In the case of, for instance, Vaishyas, people in the city want to go shopping. They don't want to just go all over the place. If they're looking for pots, then the pot sellers are all here. A másik pedig, hogyha valaki vásárolni akar menni, akkor nem akarnak a városba mindenfelé menni, hanem akkor nem tudom, edényárusok mind egy helyen voltak. Similarly, the artisans and so on, they were in another part of town. A kézművesek a város egy másik részén voltak. Because all the supplies come to one place. Mert egy helyre jönnek be az alapanyagok. And of course, for management purposes, you need to be situated in a situation. És a vezetés szempontjából fontos volt, hogy ki hol van. And then when this was no longer, when this is not a city, then sort of areas or counties get divided up.
És hogyha nem egy városról beszélünk, akkor különböző területeket vagy megyéket osztottak fel. Because counties are often the same size as a city. Megyék sokszor ugyanakkorák, mint a városok. You know, Angkor Wat. Van Angkor Wat. Which is in Cambodia, and it's the biggest Vaishnav temple complex in the world. Kambodzsában, ami a legnagyobb templom komplexum a világon. The city that it was in, a város, amiben because this is just a temple. Ez csak egy templom. It was bigger in area than Los Angeles is at the present time. Az alapterülete nagyobb volt, mint a mai Los Angeles-é. From satellite pictures, they see underground still the continuation of all the buildings and everything. Vannak műholdakról képek az épületekről. And that's pretty big. Nagyon nagy volt. So Lord Caitanya came to a village of Brahmins and he took rest there. Az Úr Caitanya megérkezett a brahmanák falujába, és ott lepihent. Now Kaviraj uses this term, Lord Caitanya's influence. Kaviraj Goswami használja ezt a kifejezést, hogy az Úr Caitanya hatása. So it says, by his influence, many millions came just to see him. Hogy a hatására sok millió ember eljött, hogy lássa őt. Now what is this influence? Mi ez a hatás? And it's a general word, and right now I don't see what the Bengali is. Most nem láttam itt magam előtt a bengálit. But there are different ways in which Caitanya Mahaprabhu manifests his influence, his potencies. Többféleképpen nyilvánította ki Caitanya Mahaprabhu a hatását, a potenciáját. Now one was when people saw him. Az egyik az volt, amikor az emberek látták. So Lord Caitanya would be dancing and chanting, and that would draw crowds. Az Úr Caitanya táncolt és énekelt, és ez tömegeket vonzott. So you know how Indian people are, they're a very curious nation. Ismeritek az indiaiakat, nagyon kíváncsi emberek. So they would come and gather and come and see. És összegyűltek, hogy lássák. And then influence means that Caitanya Mahaprabhu expanded his potency to then attract them to the chanting, to his beauty, to hear what he had to say. És akkor az Úr Caitanya így kifejtette a hatását, hogy vonzza az embereket, hogy hallják az éneklést, a szépségét. Although Lord Caitanya rarely gave a public discourse. És a beszédét, bár az Úr Caitanya ritkán tartott ilyen nyilvános előadást. The only thing that was public was if he was speaking, and we will get to that, if he's debating with someone in the open, and the people come to hear. Csak akkor volt ilyen nyilvános beszéde, amikor valakivel vitázott szabadtéren, és az emberek így oda tudtak gyűlni. And we'll see that's what happened with a leader of Buddhists. És fogjuk látni, hogy ez történt egy buddhista vezetővel. Influence, when he says he influenced many millions of people, obviously he didn't go to a village that had millions of people. Amikor azt mondjuk, hogy milliókat befolyásolt, akkor nem azt mondjuk, hogy elment egy faluba, ahol több millióan laktak. And the millions can also mean many. A milliók azt is jelentheti, hogy sok. But village is still a village, it's a limited place. De a falu még mindig egy falu, van egy So korlát. influence also means the Lord Caitanya is in everyone's heart. Hatás azt is jelenti, hogy az Úr Caitanya mindenki szívében jelen van. And one way or another, he inspires them to come to this village where he is. És valahogy inspirálja az embereket, hogy eljöjjenek ebbe a faluba. Certainly the news of Caitanya Mahaprabhu's travels became known. Kétségtelen, hogy az Úr Caitanya vándorlásának a híre elterjedt. They didn't have communication facilities like in our time. Nem voltak olyan kommunikációs lehetőségek, mint manapság. But they communicated. De kommunikáltak. And which there were people moving about.
Az emberek jöttek-mentek. Merchants were moving about, pilgrims were moving about. Kereskedők jöttek-mentek, zarándokok jöttek-mentek. There were soldiers and government men. Voltak katonák, kormányemberek. Who were on horseback, so they were traveling faster than Caitanya Mahaprabhu and going ahead of him. Akik lóháton utaztak, és volt, hogy Caitanya Mahaprabhu előtt mentek. So people could be aware of Caitanya Mahaprabhu's extraordinary qualities, his beauty. This saint is chanting the holy names of Krishna everywhere. Így az emberek tudhattak Caitanya Mahaprabhu tulajdonságairól, szépségéről, hogy itt van ez az ember, aki énekel mindenfelé. So people may have heard Caitanya Mahaprabhu, and all they needed was some prompting within the heart. Now go. És akkor így hallhattak az emberek Caitanya Mahaprabhuról, és akkor csak egy kis ösztönzés kellett a szívükben, hogy na most menj. So somehow Lord Caitanya then influenced them to come to see him. Hát így valahogy az Úr Caitanya hatott rájuk, hogy jöjjenek el. And those people who came to see him, everyone became Vaishnavas. És akik eljöttek, hogy lássák őt, mindannyian Vaisnavákká váltak. Now, this is a recurring theme in Caitanya Charitamrita. Ez egy visszatérő téma a Caitanya Charitamritában. The whole world became Vaishnav. Az egész világ Vaisnavává All vált. of India became Vaishnava. Egész India Vaisnavává vált. It brings up the question, what happened? Felveti a kérdést, hogy mi történt? If everyone in India became Vaishnav 500 years ago, why we got such a mess? Hogyha Indiában 500 éve mindenki Vaisnavává vált, akkor most miért van ilyen nagy So felfordulás? Krishna says, Sakaleneha Mahata, that the influence of time in this world is inevitable. Krishna mondja, hogy ebben a világban az idő hatása elkerülhetetlen. And even though he may establish something, but material energy is still here. És még hogyha valamit meg is alapozott, az anyagi energia még mindig itt van. And people may dance and chant in ecstasy, and that's one of the obvious effects when they're in Lord Chaitanya's presence. És lehet, hogy az emberek extázisban énekelnek és táncolnak, és ez az egyik hatása a Caitanya Mahaprabhu jelenlétének. But if what they're experiencing is bhavabhas, then they very easily can become victimized by the material energy when Lord Chaitanya left. De hogyha báva abász tapasztalnak, akkor nagyon könnyen az anyagi energia áldozataivá válhatnak, amikor az Úr Caitanya elmegy. If they didn't become very serious sadhakas, then ha nem lettek nagyon komoly szádakák, akkor we had similar situation with Srila Prabhupada. volt hasonló helyzet Srila Prabhupáddal. You really had to try to be in Maya, in Prabhupada's presence. Igazából erőfeszítést kellett tenni arra, hogy valaki májában legyen Prabhupád jelenlétében. So you really had to go out of your way. És nagy kitérőt kellett tenni. Just being around Prabhupada, you were Krishna conscious. Csak azzal, hogy valaki Prabhupád közelében volt, Krishna tudatos volt. And it gives a semblance that, hey, this is really easy. És akkor így azt hiszi az ember, hogy ó, hát ez nagyon könnyű. And then especially when Srila Prabhupada left the world, és főleg amikor Srila Prabhupád elhagyta ezt a világot, then devotees who didn't necessarily take Srila Prabhupada's instructions very seriously about strict sadhana, akkor főleg azok a bakták, akik nem vették Srila Prabhupád szigorú szádanára vonatkozó utasításait nagyon komolyan, then it wasn't so easy anymore. nem volt számukra már olyan könnyű. So we're reading about the special bliss that people experienced in Lord Chaitanya's association. Olvasunk arról a különleges boldogságról, amit az emberek tapasztaltak az Úr Caitanya társaságában. But unless Chaitanya Mahaprabhu really gave everybody prema, or not everybody, some people prema, ha az Úr Caitanya nem adott valakiknek prémát, they could once again lose that opportunity. Akkor újra elveszthették a lehetőséget. And that's going to be a very cardinal theme when we're talking about his servant Krishnadas sometime later. És ez egy kardinális téma lesz, amikor később Krishnadasról fogunk beszélni. You can be associating with Krishna, you can be living with Krishna.
társulhatsz Krisnával, élhetsz Krisnával, and still you can leave him. és még mindig elhagyhatod őt. So, everyone became Vaishnav. Tehát mindenkiből Vaisnava lett. What kind of Vaishnav? Milyen fajta Vaisnava? Kanishta, Madhyam, Uttam. There could have been all varieties of Vaishnavas. Bármilyen szintű Vaisnavákká válhattak. But when they saw the Lord's features and they saw his ecstasy, De amikor látták az Úr vonásait és az extázisát, this was Sangopangashtra Parshadam. This is the Lord's astra. His weapons is his extraordinary appearance. ez az Úr asztrája, az ő fegyvere, az a csodálatos szépsége. Now again, Kaviraj Goswami reminds us of who are the people in South India. És Kaviraj Goswami ismét emlékeztet bennünket, hogy kik is vannak Dél-Indiában. There are the logicians following Gautama. Vannak a logika tanát követők, akik Gautama követői. Karma Mimamsa philosophers of Jaimini. Jaimini, Karma Mimamsa filozófusai. The Mayavadi followers of Shankara. Ott vannak Shankara, Mayavadi követői. There's Kapila, the atheist Kapila Sankhya philosophy. Ott vannak az ateista Kapila Sankhya filozófusai. There may have been our Lord Kapila Dev Sankhya philosophy as well. Lehetett a mi Kapila Dévánk But they are Sankhya Vaishnavas. filozófiájának követői is. They are the mystic yogis of Patanjali. Vannak Patanjali misztikus jogiai. And then there are the followers of the Smriti Shastras. Aztán vannak a Smriti Sástrák követői. And there were the followers of the Puranas, which were Vaishnavas. És aztán voltak a Puránák követői, akik a And Vaisnavák. Tantrics. És a tantrások. In other words, there were a lot of different type of believers. Vagyis nagyon sokféle hitű személy volt. And that's India. There were believers. És ez India, ők hívők voltak. And aside from the Buddhists, És a buddhistákon kívül they had all of these people had one thing in common. egy dolog volt közös bennük. They all accepted the Vedas as self-evident truth. Mindannyian elfogadták, hogy a védák önmagukat igazoló igazságok. What the truth was, that they don't agree on, but they agree that Vedas is absolute truth, that's it. Hogy mi ez az igazság, abban nem értettek egyet, de azt elfogadták, hogy a védák az abszolút igazság. Now, one learned Buddhist scholar came to challenge Lord Caitanya. Volt egy tanult buddhista tudós, aki kihívta az Úr Caitanyát, And this was the culture in previous times és korábbi időkben az volt a kultúra, was a more intellectual one. egy intellektuálisabb kultúra volt. In India, it was a Brahminical one. Indiában brahminikus kultúra volt. So, whereas now, for instance, the culture is very much a Shudra-dominated culture. Míg most nagyon egy ilyen Shudra dominált kultúra van. What do people gather for? Miért gyűlnek össze az emberek? Rock and roll concerts or Rock and roll koncertre. that's Shudra's business. Ez a Shudrák dolga. That's what draws people. Ez vonzza az This embereket. is like the greatest crisis to hit the youth of this generation is that with COVID they can't go have concerts. A fiatal generációnak most ez a legnagyobb csapás a Covid alatt, hogy nem tudnak koncertekre járni, Or they can't club. vagy klubokba. So that's Tamagun. Ez tamaguna. Now there's another which is more inclined to Sattvagun. De aztán van egy másik dolog, amikor valaki a szattvaguna felé hajlik. And this was that people were actually interested in thinking. És akkor az embereket érdekelte a gondolkodás. That's not fashionable in our world today. Ami a mai világban nem divatos. And our whole educational system makes sure that no one thinks. És az oktatási rendszerünk biztosítja, hogy senki se gondolkodjon. Education's all about taking away your thinking ability and interest. Az oktatás igazából arról szól, hogy elvegyék ezt a gondolkodási hajlamodat, az érdeklődésedet. And just stuffing your mind with some particular type of information. És teletömjék a fejed bizonyos fajta információval. That's going to suit the consumer world. És ez a
fogyasztói társadalmat hat which rá, is going to make a few people even richer than they already are, amitől néhányan gazdagabbá válnak, mint amiük most van, and make the mass of people poorer than they és already az are. emberek tömege pedig szegényebb lesz, mint amilyen. Of course, you have to be mindless to participate in something like that. Kétségtelen, hogy esztelennek kell lenni ahhoz, hogy valaki egy ilyenben részt vegyen. So, because people were more thinkers, they were curious. Well, what do people think? Mivel régen az emberek jobban gondolkodtak, ezért kíváncsiak voltak rá, hogy valaki más hogyan gondolkodik. And one of the main events was just this thing, these debates. És az egyik fő esemény, ez pont ez a dolog volt, hogy az emberek vitáztak. Someone thinks this, someone thinks that. Valaki ezt gondolja, valaki azt gondolja. Now, who can defeat who? Ki tud legyőzni kit? So, you know, another one is boxing or wrestling. Másik dolog a boxolás vagy a birkózás. Even women's wrestling has become popular. Most már a női birkózás is népszerűvé vált. So it's competition. Verseny. Who wins? Ki győz? But now here it's not winning of muscle, but it's a winning of intellect. De itt nem izomból akar valaki győzni, hanem az intellektusával. And people were interested not just to observe some kind of competition, but all right, which way should I go? És az embereket nem is csak egyfajta versengés érdekelte, hanem hogy merre tartsak én. Because for the most part, especially India, it's a land of believers. Mert Indiában hívőkről van szó, hívők földje. The problem with that is that when people are uneducated, then they'll believe in anything. Ezzel az a probléma, hogy amikor az emberek nincsenek oktatva, művelve, akkor bármiben tudnak hinni. So they worship trees and snakes and demigods and so many things. Imádnak fákat, kígyókat, félisteneket, annyi mindent. And this is Caitanya Mahaprabhu's tour is about this one thing. There's only one person to worship in this age. És Caitanya Mahaprabhu utazásának ez a célja, hogy megértesse az emberekkel, hogy ebben a korban egyetlen személyt kellene imádni. And that's to worship Krishna. Krisnát. And there's only one way to do it. És csak egy módja van annak, ahogy ezt lehet tenni. And that's Harinam Eva Kevalam. Ami a Harinam Eva Kevalam. And he defeated all of these people. És Caitanya Mahaprabhu legyőzte mindezeket az embereket. So this Buddhist came and he wanted to challenge Lord Caitanya. Jött ez a buddhista, és ki akarta hívni az Úr Caitanyát. Now, Lord Caitanya was previously he refused to discuss. Korábban Caitanya Mahaprabhu már úgy kifejezte, hogy nem hajlandó vitatkozni vele. In this case, Caitanya Mahaprabhu argued with him. De ebben az esetben szóba állt vele. But it's interesting. If you look at the difference between how Lord Caitanya treats the Buddhists and how he treated the Mayavadis. De nézzük meg, hogy mi a különbség a között, ahogy Caitanya Mahaprabhu a buddhistákkal bánt, és ahogy a Mayavadikkal bánt. Whether it's significant or not, there's certainly a difference. Jelentős vagy nem, van különbség. Although Lord Caitanya Mahaprabhu himself said that the Mayavadis are worse than the Buddhists. Habár Caitanya Mahaprabhu maga mondta, hogy a Mayavadik rosszabbak, mint a buddhisták. But nonetheless, jó ez a hang. Szóljál, hogyha van valami, és akkor megállunk. Caitanya Mahaprabhu argued with the Buddhists. Caitanya Mahaprabhu vitatkozott a buddhistákkal. Now, with everybody else, megint kikapcsoltunk. With everyone else, Caitanya Mahaprabhu could argue on the basis of Shastra. Mindenki mással Caitanya Mahaprabhu tudott a Shastra alapján vitatkozni. But with Buddhists, you don't argue on Shastra. De a buddhistákkal nem lehet a Shastra alapon vitázni. Unless you're going to talk with their Shastra, what Lord Buddha and Buddhist followers wrote. Ha csak nem az ő sásztrájukat veszed alapul, amit az Úr Buddha vagy Buddha követői írtak. So there the argument becomes on logic. És akkor ott az érv az a logika. And logic by itself is not really a very good form of proof.
És a logika önmagában nem a legjobb formája a bizonyításnak. It can be evidence. Lehet bizonyíték. In Hungary, there's no two words. Proof, evidence is the same word. A magyarban nincs két szó erre, hogy proof és evidence. Really must be hard to prove something in a court of law in Hungary. Nehéz lehet valamit bizonyítani a bíróságon. All you can do is just bring evidence. Csak bizonyítékot lehet hozni. Anyway, so, but nonetheless, that doesn't mean that Shastra is not logical. Ez nem jelenti azt, hogy a Szentírás nem logikus. But sometimes things in Shastra go beyond what appears to us to be logical. De néha a Szentírásban leírtak túlmutatnak azon, ami számunkra logikusnak tűnik. Because logic is just defining the limits of our intellect. Mert a logika igazából csak meghatározza az intellektusunk határait. And of course, believe it or not, there are things beyond our intellect. És hisszük vagy nem, léteznek dolgok, amik túl vannak az mi intellektusunkon. So, I don't know whether it was because he just came for Govinda's place, but these Buddhists also wanted to discredit Lord Caitanya. He was very humiliated. Nem tudom, hogy csak azért, mert Govinda helyére jött, de ezek a buddhisták próbálták Caitanya Mahaprabhu érdemeit csökkenteni, megalázni. And so you can just imagine that there was this debate and a lot of these people were coming, and the longer the debate went, the more people joined. Képzelhetitek, hogy volt ez a vita, és akkor összegyűltek az emberek, és minél tovább tartott a vita, annál többen gyűltek össze. So the Buddhist leader was humiliated. És akkor a buddhisták vezetője meg lett alázva. Now he went away. Elment. Which means that he didn't submit. Ami azt jelenti, hogy nem hódolt meg. And the laws of debate, I mentioned the previous time, are that, all right, you only enter into this debate if you're going to accept the conclusion of the one who defeats you. És korábban már említettem, hogy csak akkor fogjál egy vitába, hogyha legyőznek téged abban a vitában, akkor hajlandó vagy meghódolni annak, aki legyőzött. So that already indicates the sort of low level of these Buddhists. Tehát ez már jelzi, hogy milyen alacsony szintűek ezek a buddhisták. I mean these Buddhists, not Buddhists in general, but these Nem ones. azt mondom, hogy általában a buddhisták, de ezek a buddhisták. So they didn't become Vaishnavas, but they went off and they started to conspire against Caitanya Mahaprabhu. Nem lettek vajsnavák, hanem elmentek és elkezdtek összeesküvést szőni Caitanya Mahaprabhu ellen. So they brought to Lord Caitanya untouchable food. És az Úr Caitanyának ilyen érinthetetlen ételt hoztak. Now, I don't know what Kaviraj Goswami meant by untouchable. Nem tudom, hogy Kaviraj Goswami mit értett ez alatt, hogy érinthetetlen Was étel. it mixed with who knows what, meat or other Belekevertek things? húst, vagy mi volt vele? Was it poisoned? Méreg volt benne? Was it something that was offered to demigods? Egy olyan dolog volt, amit felajánlottak a Snakes, félisteneknek, vagy kígyóknak, nem tudom. Snake deities. Kígyó murtinak. But in any case, they brought this plate of untouchable food to Lord Caitanya. Minden esetre hozták ezt a tál érinthetetlen ételt az Úr And of Caitanyának. course, Lord Caitanya knows everything. Persze az Úr Caitanya mindent tud. So he inspired, and as they were bringing this plate, a bird came along and carried away the plate. És hogy hozták a tányért, akkor jött egy madár, aki megragadta ezt a tányért. And the plate fell on the head of the leader of the Buddhists. És a tányér ráesett a buddhisták vezetőjének a fejére. And he passed out or died. Aki így elájult vagy meghalt. So he definitely got the result of his activities. És akkor így megkapta tetteinek eredményét. So the disciples came to Caitanya Mahaprabhu and they submitted to him. És akkor a tanítványok oda jöttek Caitanya Mahaprabhuhoz, és meghódoltak neki. So interesting, the good disciples, they stick with their murderer Guru. Érdekes, jó tanítványok kitartanak a gyilkos gurujuk mellett.
I don't suggest that we follow that route. Nem javaslom, hogy ezt a vonalat kövessük. Although I doubt we're going to find ourselves in such a situation. Bár kétséges, hogy ilyen helyzetbe találnánk magunkat. So they said, please bring him back to life. És akkor kérték, hogy légy szíves, hozd vissza őt az életbe. Now, very interesting thing. Egy nagyon érdekes dolog Caitanya történt. Mahaprabhu wouldn't do it. Caitanya Mahaprabhu ezt nem tette meg. He said, you chant Krishna's name into his ear. Azt mondta, hogy ti énekeljétek Krishna nevét a fülébe. So Caitanya Mahaprabhu wouldn't have anything directly to do with this leader. Tehát Caitanya Mahaprabhu közvetlenül nem csinált semmit ezzel a vezetővel. So the disciples chanted in the guru's ear. És akkor a tanítványok énekeltek a gurujuk fülébe. Obviously, by Lord Chaitanya's influence, that brought him back to life. Természetesen az Úr Caitanya hatása volt az, hogy ettől ő újra életbe felélett. Then they all, guru, disciples, they all offered obeisances. És akkor a guru és a tanítványok egyaránt a hódolatukat ajánlották. And everyone, people were watching, so És they were astonished. az emberek ezt mind nézték, és ez nagyon lenyűgözte őket. Continued to be crowds around. Továbbra is tömeg volt körülöttük. Very nice picture. You see Lord Chaitanya sitting under a banyan tree. Ez egy nagyon szép kép, itt látjuk, hogy az Úr Caitanya egy banyanfa alatt ül. And okay, I just got a great idea for it's a very interesting how the mind works. Nagyon jó ötletem támadt, nagyon érdekes, hogy működik az elme. I'm thinking about banyan tree in India. Banyanfára gondolok Indiában. Then I noticed what he's sitting on. És akkor észrevettem, hogy min ül. Then I remember that actually in New Vrajadam the equivalent of banyan tree are these, I don't know what they're called in English, trees, palanta tree. A banyanfa megfelelői Új Vrajadamban a fűzfák. And which is just opposite the house where I'm staying in. És pont a házammal szemben, ahol lakom, Advaita Vat. van Advaita Vat. And I was just thinking of what to do with the area right around the tree. És pont azon gondolkoztam, hogy mit kellene csinálni a fa körüli területen. And then I thought, yes, I should actually put a square bench around that's like a sitting place. És akkor azt gondoltam, hogy így körbe padot kellene tenni, ahová le lehet ülni. And all that happened in a second. És mindez egy másodperc alatt történt. It's a very interesting thing, the mind. Ez elme egy nagyon érdekes dolog. So everyone was astonished by this. You can just imagine this big bird comes and takes it away, drops it, lands coincidentally on his head. Képzeljétek el, milyen érdekes, hogy jön egy madár, aki fogja ezt a tálat, és pont a buddhista vezető fejére ejti. And then the disciples bring him back to life. És akkor a tanítványok életre keltik. And then Lord Chaitanya disappears. És akkor az Úr Caitanya eltűnik. Now he does this a few times. Ezt egy párszor csinálta. But it's quite interesting that he disappears. De érdekes, hogy csak így eltűnt. We'll sort of get to that. Majd eljutunk ide. I think Kaviraj Goswami explains that in the south, Buddhism was more dominant, and in the north it's Mayavad. Kaviraj Goswami magyarázza, hogy délen dominánsabb a buddhizmus, míg északon a májavád. So whatever this contaminated food was, tehát bármi is volt ez a szennyezett étel, it was poison. mérgező volt. So the analogy is that Buddhism is like poison. Tehát az analógia az az, hogy a buddhizmus olyan, mint a méreg. It's like Mayavad. Olyan, mint a májavád. Mayavadam asacchasram prachanam bodham uchate. Mayavad, Buddhism are like poison. A májavád és a buddhizmus olyan, mint a méreg. And obviously with what they were going to do, just like Mayavadi Krishna aparadi, the Buddho Krishna aparadi. The Buddhists are also offenders to Krishna. És persze épp úgy, ahogy a májavádik sértőek Krisnával szemben, a buddhisták is sértőek Krisnával szemben. It's very interesting that Caitanya Mahaprabhu told the disciples to chant. Nagyon érdekes, hogy Caitanya Mahaprabhu a tanítványoknak mondta, hogy énekeljenek. Caitanya Mahaprabhu is chanting.
chanting to everybody, and he was giving chanting to the world. Caitanya Mahaprabhu mindenkinek énekel, és ezt az éneklést átadja a világnak. He wouldn't chant to this Buddhist guru. De nem énekelt ennek a buddhista gurunak. It says something. He told the disciples to do that. Ennek van egy üzenete, hogy a tanítványoknak mondta, hogy ők Indicates that for Buddhists it will be hard to get bhakti. Tehát a buddhistáknak nehéz megkapniuk a bhaktit. And it will be hard to even get a devotees association. Egy bakta társaságát is nehéz megkapni. Here, the disciples are the devotees. Itt a tanítványok a bakták. Well, what kind of disciples are they? De milyen fajta tanítványok? So, how devotees are they? How advanced they are? They just, they just try to poison Lord Caitanya. Milyen bakták a tanítványok? Milyen fejlettek? Hát az előbb próbálták megmérgezni az Úr Caitanyát. The guru gets initiated by his disciple. Itt a guru kap avatást a tanítványaitól. That's what happened. Ez történt. So when you hear a mantra, whoever you hear the mantra from, that's your guru. Ha hallasz egy mantrát, akitől a mantrát hallod, az a gurud. So, and they were, in my estimation, kanishta adhikaris at best. És az én becslésem szerint a legjobb esetben kanishta adhikárik voltak. So if the gurus, namely the disciples, were kanishta adhikaris, what's that going to make the guru? Tehát, hogyha a guruk, vagyis a tanítványok kanishta adhikárik voltak, akkor mi lett a guruval? In short, Caitanya Mahaprabhu didn't want to have anything to do with him. Röviden, Caitanya Mahaprabhu nem akart semmilyen kapcsolatot vele. He indirectly gave the holy name. Közvetetten átadta a szennevet. And then he disappeared. És aztán eltűnt. Usually Lord Caitanya preaches to people. Általában az Úr Caitanya prédikál másoknak. Or he gets them to chant with him. Vagy ráveszi őket, hogy énekeljenek Now vele. he just disappeared. In other words, he didn't just get up and walk because then they could follow him. Most csak eltűnt, tehát ez nem azt jelenti, hogy felállt és elsétált, mert akkor tudták volna követni őt. So when he disappeared, they couldn't follow him. Mikor eltűnik, akkor nem tudják követni. Which basically means Lord Caitanya didn't want to have anything further to do with him. Ami alapvetően azt jelenti, hogy Caitanya Mahaprabhu nem akart semmilyen további kapcsolatot velük. You got this much. Ennyit kaptatok. That was it. Ennyi. You got the semblance of the holy name. Megkaptátok a szent név mását. Valamit, ami hasonlít rá. Buddhists are aggressive. A buddhisták agresszívek. Mayavadis are also A aggressive. májavádik is agresszívek. It's hard time. They have a hard time coming to Krishna consciousness. Nehéz nekik eljutni a Krishna tudathoz. And they'll have a struggle with low quality sadhana. És kínlódnak az alacsony szintű szádanával. Now I'm talking about Buddhists. Most buddhistákról I'm not beszélek. talking about people who call themselves Buddhists and haven't the faintest idea what it's about. Most nem azokról beszélek, akik buddhistának nevezik magukat, de fogalmuk sincs róla, hogy mit jelent a So buddhizmus. these are diehard Buddhists. They were celibate. They were strict sadhana and so on. Ezek kőkemény buddhisták voltak, cölibátusban éltek, szádanát követtek. Caitanya Mahaprabhu disappeared and now he's in Tirupati Caitanya Mahaprabhu eltűnt, és most Tirupatiban van. or Tirumala. Vagy Tirumalában. This was a holy place that I'd been to. Nem megy. Most jó. Here we see Tirumala. Itt látjuk Tirumalát. I have good fortune of going there many times. Abban a szerencsében van részem, hogy sokszor elmentem ide. My good friend Revati Raman Prabhu is the temple president there. A kedves barátom, a Revati Raman Prabhu ott a templom prezident. He's been here many times. Sokszor volt már itt nálunk. His granddaughter continues to send me video clips of her chanting mantras. Az unokája még mindig küld nekem ilyen kis rövid videókat arról, ahogy mantrákat énekel. And it's a very extraordinary place. Nagyon különleges hely. It's a
holy place. Egy szent hely. Very ancient holy place. Nagyon ősi szent hely. It's said to go back to the previous Kali Yuga. Azt mondják, hogy már az előző Kali Jugában is ott volt. And it's very extraordinary for one reason. Not for one very outstanding reason. És egy nagyon kiemelkedő oka van annak, amiért különleges. It's unbelievably clean. Rendkívül tiszta, hihetetlenül tiszta. Organized. Szervezett. It's like you're not in India anymore. Olyan, mintha nem is Indiában lenne az ember. So there are many holy places in India, but I've never seen one like this. Sok szent hely van Indiában, de ilyet nem láttam. Albeit I haven't been to many. De sok helyen nem is voltam. And there are many. És sok hely van. As you get the idea as you're going through Caitanya Charitamrita, there are many. És ahogy olvassuk a Caitanya Charitamritát, látjuk, hogy sok hely van. And this Tirumala is the hills, and Tirupati is particularly the town at the foot of the hill. Tirumala a hegyek, és a Tirupati pedig a város, ott a lábánál a hegyeknek. And I'm not going to get into the detail because I do want to go on. Nem fogok annyira belemenni a részletekbe, mert szeretnék haladni. There are 7 hills here. Itt 7 hegy van. These hills were brought by Garuda from Vaikuntha. Ezeket a hegyeket a Vaikuntáról hozta Garuda. They are spiritual. Lelkiek. And the deity of Venkateshwar is there. És ott van Venkateshwar Murtia. More popularly known as Balaji. Akit általában úgy ismerünk, mint Balaji. So Tirupati Balaji. Tirupati Balaji. Who is known as Govinda. Akit úgy is ismerünk, mint Govinda. Because he appeared there and did just that. He was in a cowherd vesh or conduct. Mert megjelent ott tehénpásztor ruhában, tehénpásztorként. However, the understanding of the Pandas, the understanding of local scholars is a Ramanuja understanding. A helyi pandák és az ott élők megértése az egy Ramanuja megértés. And that is that Lord Narayan has become Krishna. Ami az, hogy az Úr Nárajánából lett Krishna. And this is something that we're going to speak about when we get to Vṛddhakāśītól. És erről fogunk beszélni, amikor elérünk Rangaksétrába. So way back in the Rig Veda, there's already mention of Tirupati and Balaji. Tirupatit és Balajit már a Rig Veda is említi. Varaha Purana and other Puranas a Varaha Purana is, és más Puránák is említik. And there's this TDT, which is the group that organizes the worship of the temple. They're extraordinarily well organized. És van egy csoport, aki szervezi a templomot, és rendkívül szervezettek. I think if it's right, they have 20,000 employees. Azt hiszem, hogy 20 000-en dolgoznak itt. 20 000 alkalmazott van. And huge complex. Hatalmas komplexum. Very strict, very clean, nagyon very organized. Tiszták, szervezettek. And not just Balaji's temple. És nem csak Balaji temploma. They also are responsible for, or they have responsibility for other temples, sometimes 50 kilometers away. Ők felelősek más templomokért még olyan 50 kilométerre is. Nicely maintained, szépen fel vannak tartva, tiszták, opulent worship. Gazdag az imádat. Very impressive. Nagyon lenyűgöző. And something that I wanted our leaders here to go over there and see. This is how you manage temples. És akartam, hogy a helyi vezetők elmenjenek és megnézzék, hogy így kell templomokat szervezni. They got it down. Ők tudják. And Balaji is the wealthiest deity. És Balaji a leggazdagabb murti. In India. Indiában. He has, who knows what he has. Ki tudja, hogy mennyi vagyona van.
when you go there, they have this big bag, and that's where you put in your money and your jewelry and your gold and so many things. Hogyha elmegy oda az ember, akkor van egy ilyen nagy zsák, amiben beleteszi az ember a pénzét, az ékszereit. And they got their own guards with machine guns, and so. Saját őreik vannak gépfegyverekkel. Balaji's unlimitedly wealthy. Balaji határtalanul gazdag. Generally he has a crown that he wears, which has a large emerald in the front. Általában egy koronát visel, aminek van egy nagy smaragd az elején. Sometimes he wears a diamond crown. Néha gyémánt koronát visel. And he has also a diamond dress. Van egy gyémánt ruhája is. That's worth how much? Ami mennyit ér? Mennyit ér? Mennyi millió? Anyway, $20 million. $20 millió. That's just one. Ez csak egy ruha. And he's got lots of stuff. He's been collecting it for one yuga, so nagyon sok mindene van egy got a yuga lot of óta. donations over that time. Gyűjti a dolgokat. And some of the donors are the demigods. És van, amit a félistenek hoztak. Interestingly, by contrast to Caitanya Mahaprabhu, érdekes, hogy így kontrasztban Caitanya Mahaprabhuval. You see in that picture, his eyes are covered. Látjuk ezt a képet, a szemei le vannak fedve. By camphor. Kámforral. And in the middle there's kasturi tilak. És középen kasturi tilak van. He doesn't want to see. Nem akar látni. Although he's coming to give the boons, but according to the locals, he's covering his eyes because he doesn't want to see the sinful people of Kali Yuga. Azért jön, hogy áldásokat adjon, de elfedi a szemét, mert nem akarja látni a Kali Yuga bűnös embereit. Now Caitanya Mahaprabhu not only seeing the sinful people of Kali Yuga, but he's traveling around and trying to catch them all. Caitanya Mahaprabhu pedig nem csak, hogy látja a Kali Yuga bűnös embereit, hanem bejárja Indiát azért, hogy Srila Prabhupada was there, spent some days there. He was really given the VIP treatment. Srila Prabhupada is járt itt, és nagyon szép VIP fogadtatásban volt része. Yeah, we've had the opportunity many times to go. És nekem is sokszor volt lehetőségem elmenni ide. And so he was there, he chanted and danced before the deity. Tehát itt volt, és énekelt, és táncolt a Murti előtt. There were other wonderful places in Tirupati. Vannak más csodálatos helyek Tirupatiban. Lord Caitanya visited them. Az Úr Caitanya meglátogatta őket. One of them is Kodandaram. Az egyik Kodandaram. Now this picture really doesn't do justice to the deity. Hát ezen a képen nem igazán látszik a Murti. He's bigger than me. Nagyobb nálam. Lord Ramachandra. Az Úr Ramachandra. Very, very merciful. Nagyon-nagyon kegyes. And there's Sita and Lakshman with him. És ott van vele Sita és Lakshman. Kodan, he has a very big bow. És van egy nagy íja. This deity was installed by Jambavan. Ezt a Murtit Jambavan avatta be. After Krishna defeated him, Jambavan came here and he installed Lord Ramachandra because he was a devotee of Lord Ramachandra. Miután Krishna legyőzte őt, idejött és beavatta az Úr Ramachandrát, mert ez az Úr Ramachandra baktája. Lord Ramachandra was camped out at this site. Az Úr Ramachandra ezen a helyen táborozott. Lord Ramachandra came to see Balaji. Mert eljött Ramachandra, hogy meglátogatta Balajit. So whenever Lord Ramachandra was, but he came to see Balaji. Bármikor is volt itt, de eljött Balajihez. And
And he stayed at this spot where this temple is. This is not on top of the hill. This is down in town. És ezen a helyen volt, ez nem a hegy tetején van, hanem a városban. And this is where Jambavan established the deity. És itt avatta be Jambavan ezt a There's murtit. another beautiful deity called the Govindaraj temple. Van egy másik gyönyörű murti a Govindaraj templomban. That's Balaram. Ott Balarámot lehet látni. And he's huge also. És ő hatalmas And they szintén. have a deity there of Ramanujacharya. És ott van egy murti a Rámánujácsária. Another Lakshmi temple. És van egy másik Lakshmi templom. And she's big. És ő is nagy. So these are big deities. Igazi nagy murtik. And she's in a different place. És ő is máshol van. They're all, and there are, I mean, this is the most popular temple in India. És ez a legnépszerűbb templom Indiában. So in all of these temples, we have a book table. És mindegyik ilyen templomban van egy könyvesasztalunk. That's why Tirupati temple is one of the biggest book distributorship temples. Ezért a Tirupati templom az egyik legtöbb könyvet osztó templom. So they have book tables everywhere. Mindenhol vannak Very könyvesasztalai. Very good relationship with the TDT, with the managers and management. Nagyon jó a kapcsolata az ottani szervezőkkel, vezetőkkel. So Lord Caitanya came and he continued on. Tehát az Úr Caitanya eljött ide, és aztán ment tovább. And now I'm going to open the next file. És most megnyitom a következő fájlt. And from here, Caitanya Mahaprabhu went to a Nishinga temple. Innen Caitanya Mahaprabhu egy Nisimha templomba ment. But I want to, I want to show the what's up here on the top. You didn't. I missed this too. So, okay, it's just a list. I wanted to bring everyone up to date of where we've been to. Csak szerettem volna mindenkinek megmutatni, hogy milyen helyeken jártunk. Bhaktivinoda Thakur gives the list in the beginning of the 9th chapter. Bhaktivinoda Thakur a 9. fejezet elején felsorolja. Remember, we're in the 9th chapter of Caitanya Emlékezzetek Charitamrita. rá, hogy a Caitanya Charitamrita Magyarira 9. So from fejezetében vagyunk. Vidyanagar we went to Gautami Ganga, Mallikarjuna, Ahovala Nishinga, Siddhavata, Skandakshetra, Trimata, and now Vṛddhakāśī, and this place called Bodhistan. Ezeket a helyeket jártuk be eddig. The place of the Buddhists and Tirupati. És most Tirupatiban voltunk. Now we're going to a place called Pananishinga. Most pedig megyünk Pánanisimhához. And we're going to go from Pananishinga, Shivakanchi, Vishnukanchi, Trikalahasti, Vṛddhaloka, Shri Ali Bhairavi, Kaveri River, and Kumbhakarna Kapala, and Rangakshetra. És ezekre a helyekre fogunk még We're elmenni. going to end up in Rangakshetra. Rangakshetránál fogunk And kikötni. the main focus is on Rangakshetra and the devotees there. És aztán a fő fókusz Rangakshetra lesz, és az ott lévő bakták. Although I'd like to just talk about two pastime places, De szeretnék beszélni két ketteléshelyről, temple places, templomról. not Lord Chaitanya's pastimes, the deities' pastimes. Nem az Úr Caitanya ketteléseiről, hanem a Murti ketteléseiről. Just because we're in wonderful India. Csak azért, mert csodálatos And Indiában vagyunk. these things only exist in India. És ezek a dolgok csak Indiában léteznek. So Caitanya Mahaprabhu came to this temple that's called Pananishinga. Tehát Caitanya Mahaprabhu eljött ebbe a templomban, amit úgy hívnak, hogy Pánanisimha. And let me just speak a little about that temple. Hadd beszéljek egy picit erről a templomról. Actually, more than one temple, it's 3 temples. Itt igazából nem csak egy templom van, hanem 3 templom is 4 van. temples. 4 templom is van. There's a hill called Mangalagiri, Van egy hegy, amit úgy neveznek, which hogy means Mangalagiri, auspicious hill. ami azt jelenti, hogy kedvező hegy, And Lakshmi Devi performed austerity there. és Lakshmi Devi itt lemondásokat végzett. Now, you see a deity here. Itt láttok egy murtit, This is actually a self-manifest Shila.
Ez igazából egy önmegnyilvánult síla, but he's covered by this form of of Lord Nrsingadev. és a síla előtt látható Nisimhadevnek ez a formája. Looks golden. Aranynak tűnik. Maybe gold, maybe covered in gold. Lehet, hogy arany, lehet, hogy aranyozott. Very popular temple. Ez egy nagyon népszerű templom. And in this temple, there's also a conch shell that was supposed to belong to Krishna. És ebben a templomban van egy kagylókürt is, ami állítólag Krishnáé volt. Now, there are 3 Nrsinga temples in this area. Itt 3 Nisimha templom van ezen a területen. One is at the foot of the hill, one is on the hill, one is at the top of the hill. Az egyik a hegylábánál, a másik a hegyen, a harmadik a hegy tetején. And then there's a separate temple of Lakshmi Devi, self-manifest deity of Lakshmi. És van külön egy önmegnyilvánult Lakshmi Devi templom. I mean, just this whole concept of self-manifest deities. Már csak ez a dolog, hogy önmegnyilvánult And murtik, they're all over. és mindenfelé vannak. They're all over in India. Deities that manifest themselves. Indiában mindenfelé vannak murtik, amik csak úgy megnyilvánították magukat. Some pastime of of the Lord or his Shakti. Az Úr és a baktái kedvelései, And then for saktiai kedvelései. posterity, for the future, the Lord manifests a deity form. És a jövő érdekében az Úr megnyilvánít egy murti formát. So in terms of important Vishnu places, Vishnu worship, this is one of the 8 most important in India. És az indiai Vishnu imádat helyszínek közül a 8 legfontosabb közül ez az egyik. When Yudhishthira Maharaj was in exile for those years that he was in exile, Amikor Judhishthira Maharaj számüzetésben volt, then they came here. akkor eljöttek ide, And here he had a dream. és volt egy álma. And in that dream, Lord Nrsingadev came to him És az álmában megjelent az Úr and Nisimhadev, told him to carve a deity from a shalagram shila. és azt mondta neki, hogy faragjon egy murtit egy salagram silából. I was fascinated by that because I wondered, what do you do with the chips? És ez így nagyon elgondolkodtatott engem, mert mit csinálsz azokkal a kis darabokkal, amiket kifaragsz belőle? And who's going to start carving a shalagram shila? És ki az, aki elkezd faragni egy salagram I silát? guess if you have the Lord's order, you're okay. Persze, hogyha az Úr adja ezt a parancsot, akkor helyesen teszel. So this is a Lakshmi Nrsinga deity, Tehát ez egy Lakshmi Nisimha murti, which Bhima became so taken with the deity that it became his Ishtadeva. Bhimát annyival magával ragadta ez a murti, hogy ez a murti lett Bhima istadévája. He didn't take it with him, he just accepted that this is my Ishtadeva. Nem vitte magával, csak elfogadta, hogy ők az én istadéváim. Of course, Krishna is his Ishtadeva, Persze Krishna az istadévája, but for them, well, Krishna is my cousin, he's my friend. de nekik ugye Krishna az unokatestvérük, a barátjuk. So, but they still worship other deities. Még mindig imádnak más murtikat. So then another deity is the deity called which is Gandala. This is on top of the temple. Itt van egy másik murti is, ez a Gandala murti, aki a hegy tetején van. So there is Lakshmi Nrsinga at the foot of the hill. Tehát Lakshmi Nisimha van a hegy lábánál, There's this Panaka who is on top, who is sort of some way up the hill, Pánaka a hegyen rajta van, and there is Gandala who's on the top. és Gandala pedig a hegy tetején van. I don't have any information about the intermediate deity, the deity midway up. A középen lévő murtiról nincs információ. But here's some pastimes which I heard from, which I read from Radhanath Swami Maharaj. De itt van néhány kesszelés ehhez a hegy tetején lévő murtihoz kapcsolódóan, amit Radhanath Maharajtól hallottam. So here he is. He's on top of, here it says Pananashinga, but that's meaning the place. But he's on top of the hill. Itt azt látjuk, hogy Pánani Simha, de ő a hegy tetején van. And his appearance goes back
long time. Mert ez a Pána Nisimha, ez a helyet jelöli csak. There was this demon called Namuchi. Az ő megjelenése messzi visszanyúlik, volt egy démon Namuchi. He's mentioned in the Bhagavatam. Említi a Bhagavatam. And he got a boon from Lord Brahma that he could not be killed by a weapon which was either dry or wet. És az Úr Brahmától kapott egy áldást, hogy se száraz, se nedves fegyverrel nem lehet elpusztítani. So anyway, typical of demons, and he started making all kinds of problems. Persze a démonokhoz, ugye tipikus démoni elfoglaltság, hogy másoknak nehézségeket okoznak. And the demigods went to the Lord. És akkor a félistenek elmentek az Úrhoz. So the Lord gave Indra a foam weapon. És akkor az Úr adott Indrának egy hab fegyvert. Which is neither wet nor dry. Ami se nem száraz, se nem nedves. Now I don't know what kind of foam that is, because usually foam is wet. Nem tudom, hogy ez milyen hab volt, mert a hab általában nedves. But anyway, it was dry foam. De száraz hab volt. Probably the type of stuff that you insulate your windows with. Lehet, hogy valami olyasmi, mint amivel az ablakot szigeteljük. So, and Indra was getting the upper hand, so this Namuchi ran away from Indra. És akkor így Indra került előnybe, és a Namuchi elmenekült Indra elől. And it came to the top of the hill. És a hegy tetejére ment. Then Lord Nishingadev was there. És ott volt az Úr Nisimhadev. And he was really angry. Nagyon dühös volt. As usual. Mint általában. So he cut off Namuchi's head with a foam chakra. És egy hab csakrával levágta Namuchi fejét. Pretty useful, this foam stuff. Milyen hasznos ez a hab. And then he stayed very angry, as he usually is when he's sort of killing or around demons. És nagyon dühös maradt, ugye általában dühös, amikor démonok And all the demigods, they wanted to pacify him. És a félistenek meg akarták békíteni. So this takes place in Satya Yuga. Ez a Satya Yugában történt. Long time ago. Régen. The Lord then took this deity form. És akkor az Úr elfogadta ezt a murti formát. He said, offer me, make an offering into my mouth. Azt mondta, hogy tégy egy felajánlást a számba. Whatever you bring, I'll accept half. Bármit is hozol nekem, én elfogadom a felét. And the other half you keep. A másik felét megtarthatod. So that was in Satya Yuga. Ez volt a Satya Yugában. So at that time he wanted amrita, nectar. És akkor amritát akart, nektárt. So nectar from the heavenly planets. A mennyei bolygókról. In Treta Yuga he got ghee. A Tréta Yugában gít ajánlottak in Dwapara Yuga milk. A Dwapara Yugában tejet. And now in Kali Yuga it's gore mixed with water and some spices. A Kali Yugában gúrt kevernek vízzel és fűszerekkel. So bring 10 kilos of gore. Tehát hozzatok 10 kiló gúrt. You can pour 5 in his mouth. 5-öt beönthettek a szájába. It's only that big. Az csak ennyi. Bring 100 kilos. Hozol 100 kilót. You can pour 50 in his mouth. Akkor 50-et önthetsz and a he'll drink it. szájába. So as much as you bring, he'll drink half, and the other half, then you keep as Mahaprasada. Bármennyit is hozol, a felét megissza, a másik felét megtartatod, mint Mahaprasadam. So very wonderful. Nagyon csodálatos. Amazing India. Lenyűgöző India. And when he's eating, he's sort of gargling. És amikor eszik, akkor így hallani, you can hear him with ezt a hangot a torkában. So I always wanted to go and see. But mindig el akartam menni, megnézni. So along with the other Nishingadev, there's this Mangala Lakshmi appeared also. És akkor a Nisimha Murtikon túl van ott ez a Mangala Lakshmi, So she has her own temple. És neki is van egy saját temploma. Four temples. Így 4 templom van. And Caitanya Mahaprabhu came here and
he saw Nrsimhadev and danced and chanted. És Caitanya Mahaprabhu eljött ide, és látta Nrsimhadevet, és táncolt, és énekelt. We don't always, in other words, when Lord Chaitanya would come to a place, just to get here, it would take maybe days to walk here. Tehát Úr Chaitanya, amikor jött, lehet, hogy napokig tartott, míg elsétált ide. So he didn't just immediately leave for the next destination. És akkor nem az volt, hogy azonnal tovább ment a következő Because when you read Kaviraj Goswami, then it's one verse, he came to Pananishinga, and from there he went to Kanchipuram. Kaviraj Goswaminál azt olvassuk, hogy eljött Pánanisimhához, a következő versben meg elment Kanchipurba. So, but it's not so easy. They didn't travel that fast. De nem ilyen gyorsan halad az ember. And although there's no mention, but probably the same thing that took place elsewhere took place here. És habár nincs róla szó itt, de valószínűleg ami máshol történt, az történt itt is. He danced, he chanted, he influenced others. Táncolt, énekelt, hatással volt másokra. Here now there were Vaishnavas. Itt Vaishnavák voltak. So again, Sri Vaishnavas. Sri Vaishnavák. So Caitanya Mahaprabhu could have been converting them. Caitanya Mahaprabhu megtérítette őket. And of course getting them to chant Hare Krishna. És persze rávette őket, hogy énekeljék a Hare Krisnát. But it isn't mentioned. De erről nincs szó itt. But it's something that we can just sort of understand that this is happening everywhere Lord Chaitanya is going. De lehet ez a megértésünk, hogy ez történik mindenhol, ahova a Caitanya Mahaprabhu megy. It's happening in a lot of places. És sok helyen történik. So here we are. Now we're headed off to Kanchipuram. És most megyünk tovább Kanchipuramban. I mean, you can see the kind of distances we're talking about. We're talking about hundreds of kilometers. Látjátok itt a távolságokat, több száz kilométerről van szó. Chaitanya Mahaprabhu is walking barefoot. Caitanya Mahaprabhu megy mezitláb. He's not walking, he's dancing. Nem megy, táncol. Now, Kanchipuram is one of the 7 dhams. Kanchipuram egyike a 7 dámnak. And the 7 dhams of India are Varanasi, Hardwar, Ujjain, Mathura, Ayodhya, Dwarka, and Kanchi. Ez a 7 dám Indiában. It's divided into 2 parts. És 2 része van. There's a Shiva Kanchi and a Vishnu Kanchi. Van egy Shiva Kanchi és egy Vishnu Kanchi. I don't have to tell you what they're worshipping over there. One place they worship Shiva, one place they worship Vishnu. Magyarázni, hogy kiket imádnak, nyilván az egyik helyen Shivát imádják, a másik helyen Vishnut. And when you read Lord Balaram tours the sacred places, you'll see Lord Balaram came here. És amikor olvassuk, ahogy az Úr Balaram bejárta a szent helyeket, akkor eljött ide is. Lord Nityananda came to visit. Az Úr Nityananda is ellátogatott ide. Madhvacharya, Ramanujacharya. Madhvacharya, Ramanujacharya eljöttek. Very, very famous place. Nagyon híres hely. And the word Kanchika means Lord Brahma. És a Kanchi szóban a K az az Úr Brahmát jelöli. And Anchi. És Anchi pedig azt jelenti, hogy means worship. Imádni. It's Sanskrit. Sanskrit? Anyway, that's what they say. Ezt mondják. So it's not that Brahma is worshipped, it's that Brahma worshipped the Lord here. Nem, hogy Brahmát imádják itt, hanem hogy Brahma imádta az Urat itt. So, okay, Caitanya Mahaprabhu first approaches, he's coming from the north. The north part is Shiva Kanchi. Az északi részen van Shiva Kanchi. And he's going east is the Vishnu Kanchi. És keletre van Vishnu Kanchi. It's a city or a district. Egy város vagy egy körzet. Anch means to honor or reverence. Anch, the verb, means to honor or reverence. To revere. So this is where he revered or worshipped. In Shiva Kanchi there are many Shiva temples. Shiva Kanchiban sok Shiva templom van. Kaviraj Goswami says that he visited the deity of Lord Shiva. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy meglátogatta az Úr Shiva murtiját. Now he says he converted all the devotees of Lord Shiva into Vaishnavas. És azt mondja, hogy az Úr Shiva összes hívét Vaishnavává tette. So why did Lord Chaitanya go to
demigod temples. Miért ment az Úr Chaitanya félistenek templomaiba? Worship there, dance and chant there. Imádatot végzett, táncolt és énekelt ott. The main purpose is to actually convert those followers. A fő célja az volt, hogy megtérítse azokat a követőket. So, kamastasta rittirganya prapadyanti anya devata. These people are alpa buddhaya, are of little intelligence. Ezek a személyek mind kevéssé intelligens személyek. Demigod worshippers are not considered by Krishna to really be very smart. Krishna a félisten imádókat nem tekinti túl okosnak. Because they're performing sometimes very, very severe austerities for something very temporary. Mert néha nagyon nagy lemondásokat végeznek csak azért, hogy valamilyen ideiglenes dologra tegyenek szert. And Caitanya Mahaprabhu's desire was to try to convince these people and give real purpose to their lives. És Caitanya Mahaprabhunak az volt a célja, hogy meggyőzze ezeket az embereket, és valódi célt adjon az életükben. So Kaviraj Goswami says, and in many places he says, he converted these followers of Lord Shiva into Vaishnavas. És Kaviraj Goswami sok helyen mondja ezt, hogy az Úr Shiva követőit Vaisnavákká tette. By his beauty, by his ecstatic love, by his sankirtan, and by his talks. A szépségével, az extatikus szeretetével, a szankirtanjával és a beszédeivel. Then he went over to Vishnukanchi. És aztán átment Vishnukanchiba. And it says that he worshipped the Lakshmi Narayan deity. És azt olvassuk, hogy ott egy Lakshmi Narayan Murtit imádott. Those local devotees who are sort of knowledgeable say that there is actually no Lakshmi Narayan deity there in the city. A tanult bakták azt mondják, hogy igazából nincs a városban egy Lakshmi Narayan Murti. I don't know, I've never been there, I'm not an nem jártam authority. ott. They say that there's a small Lakshmi Narayan temple outside the city. Azt mondják, hogy a városon kívül van egy kis Lakshmi Narayan templom. Maybe Caitanya Mahaprabhu went there. Lehet, hogy oda ment Caitanya Mahaprabhu. But one thing for sure is that the deity of Varadaraj is here. De ami biztos, hogy itt van egy murtia Varadarajnak. And he is the main Vishnu deity of Vishnukanchi. És ő a fő Vishnu Murti Vishnukanchiban. And Ramanuj lived here at this temple. You're seeing Varadaraj here. Ramanuj ebben a templomban élt, itt láthatjátok Varadaraját. Varada, he gives his blessings. Varadá, áldásokat ad. And there was the devotee Kuresh? No, there was this other devotee who used to live here, follower of, not follower, Ramanuj considered him like a Shiksha guru. Élt itt egy bakta, akit Ramanuj a Shiksha gurujának tekintett. And he used to sit there fanning the deity. És itt szokott ülni, és legyezte a murtit. And he would just talk to the deity, they would converse. Beszélgettek. Ramanujacharya would ask him, what did the deity say? És Ramanujacharya megkérdezte tőle, hogy mit mondott a murti. So Caitanya Mahaprabhu stayed here, and he stayed here for 2 days. És Caitanya Mahaprabhu idejött, és 2 napig itt volt. And again, when the people saw him, they were all converted into devotees of Lord Krishna. És amikor az emberek látták, akkor az Úr Krishna baktáivá váltak. So this conversion that's taking place that Caitanya Mahaprabhu is doing. Tehát ez a térítés, ami történik, amit Caitanya Mahaprabhu csinál. So, you know, you could make the argument, well, they're already devotees. What's the problem with that? Lehetne érvelni, hogy hát már így is bakták. Well, certainly, problem or not, Caitanya Mahaprabhu had a desire. Probléma vagy nem, Caitanya Mahaprabhunak volt egy And he vágya, wanted to give everyone Radha and Krishna. és mindenkinek át akarta adni Rádát és Krishnát. If you're going to give him Radha and Krishna to the atheists, why not give it to the theists? Hogyha adja Rádát és Krishnát az ateistáknak, akkor miért ne adja a teistáknak? Moreover, not only Caitanya Mahaprabhu is giving Radha and Krishna, but he's also giving himself. És persze nem csak Rádát és Krishnát adja, hanem saját magát is. He's presenting himself. Bemutatja magát.
Because the real truth of the matter is neither to be a Sri Vaishnav or any kind of Vaishnav, it becomes extremely difficult to be generous. Mert őszintén szólva bármilyen Vaishnava legyen valaki, Sri Vaishnava, valami más, nagyon nehéz lesz az útja. And I'm being generous to say that if you don't accept Caitanya Mahaprabhu. És ezt nagylelkűen mondom, hogyha nem fogadják el Caitanya Mahaprabhut. So, Bhagavatam points out that this is for Sumedasa. Those who are intelligent, then they will recognize, yes, Krishna-varnam tasa Krishnam sango pangasa parshanam. You have to worship like this. És ugye halljuk ezt, hogy Caitanya Mahaprabhu imádata, őt kell imádni, tehát ez a mód. That's the question that comes up preceding that verse. How are people supposed to worship in Kali Yuga? A Krishna-varna vers előtti vers azt mondja, hogy most arról lesz szó, hogy milyen imádatot kell végezni a Kali Yugában. And who's the presiding deity? És ki az uralkodó istenség? So Bhagavatam doesn't answer that it's this deity, this deity, and so on. It says that it's Lord Caitanya and it's through Sankirtan. És a Bhagavatam nem azt mondja, hogy hát ezt a murtit, és azt a murtit, és amazt a murtit, hanem azt mondja, hogy az Úr Caitanyát kell imádni Sankirtannal. So the message that Caitanya Mahaprabhu is giving us, and it becomes clearer as we move along, is that where possible, we should try to give people Krishna consciousness. Tehát Caitanya Mahaprabhunak az üzenete ez, és ahogy haladunk előre, nagyon világos, hogy próbáljuk átadni másoknak a Krishna tudatot. Demigod worshippers, Mayavadis, Buddhists, atheists, this, that, Vaishnavas. Félisteni imádóknak, majavádiknak, buddhistáknak, ateistáknak, bárkinek. If they're open to it, then give it to them. Ha nyitottak rá. And we'll see from Caitanya Mahaprabhu how you make people open. És fogjuk látni Caitanya Mahaprabhunál, hogy hogyan tesz nyitottá másokat. So from here, Caitanya Mahaprabhu goes to a place called Trikalahasti. Innen Caitanya Mahaprabhu elmegy Trikalahasti-ba. And another deity of Lord Shiva. Itt is van az Úr Shivának egy temploma. Another self-manifest deity of Lord Shiva. Egy önmegnyilvánult murtia az Úr Shivának. Who's white. Aki fehér színű. And he's called Vayu Linga. És őt úgy hívják, hogy Vayu Linga. Lord Shiva is the creator of the universe. Az Úr Shiva az univerzum teremtője. He manifests or puts to use the different material elements. Megnyilvánítja a különböző anyagi elemeket, vagy így So használja. it seems like there are different lingams that represent the different, that are actually manifestations of the different material elements. És a különböző lingamok, különböző anyagi elemeknek a megszemélyesülése. And in this temple, I couldn't quite understand. There's some kind of miracle that takes place with the deity in regards to air. És ezt nem teljesen értettem, de van valami történet ahhoz kapcsolódóan, hogy valami csoda történik itt, ami a levegőhöz kapcsolódik. So there's always a movement of air going on. Tehát valahogy mindig mozdul a levegő. Because he's a Vayu Linga. Ő egy Vayu Lingam. From there, we go to the place where I want to, where I will speak a little, and just look, that's the temple over there on this bank of this river. És nézzétek ezt a templomot itt a folyóparton. I forget what the name of the river is. Elfelejtettem a folyó nevét. Beautiful. The only thing that's not beautiful is all these matchbox houses around it. Nagyon gyönyörű, az egyetlen dolog, ami nem gyönyörű, ezek a gyufás dobozszerű épületek körülötte. And up on that hill, there's also something. És a hegy tetején is van valami. But yeah, extraordinary temples. The South Indian Gopuram
is very imposing. Nagyon különlegesek ezek a dél-indiai templomok, ez az úgynevezett gópuram építése. So we go to the next place, which is called Pakshitirtha. És elmegyünk a következő helyre, amit úgy hívnak, hogy Paksitirtha. Now, I always wanted to go to this place. Mindig el akartam ide menni. It's too late. Most már késő. The place is there. A hely még mindig ott But van, what I wanted to see, I can't see. de amit látni akartam, azt már nem lehet látni. Shame. Sajnos. Here he visited a temple of Lord Shiva. Itt az Úr Caitanya meglátogatta az Úr Shiva templomát, But what I'm going to speak about is this bird. de amiről beszélni fogok, az ez a madár. And two birds come here and they receive food from the priest. És a helyi pap eteti őket. Now that's not unusual thing because a lot of birds come to get fed. Ez nem egy szokatlan dolog, mert nagyon sok madár jön, akit Now megetetnek. Prabhupada says they've been coming here from time immemorial, same two De birds. Prabhupada azt mondja, hogy időtlen idők óta jön ide két madár, ugyanaz a két madár, Aside from that, they they eat sweet rice mixed with ghee. és gível kevert sweet rice-ot So esznek. they're, and they have their own dedicated brahmins who cook for them. És vannak kifejezetten arra fenntartott papok, akik főznek a számukra. So these birds fly around the temple 3 times. Jönnek a madarak, 3-szor körülrepülik a After templomot, they eat, they do evés után, parikrama. parikramát csinálnak, And they have habit, from here they go to Kashi. és innen elmennek Kásiba, That's where they bathe. ott megfürdenek, They bathe every day. minden nap fürdenek. And then they come here to take prasadam. Ide jönnek praszádamat tisztelni, And then at 11:30 they fly to Rameshwar. és 11:30-kor pedig They elrepülnek fly to Śrī Raṅgam. Rameshwarba, Śrī Raṅgamba. And then they go to sleep at Chidambaram. És Chidambaramban pihennek meg éjszakára. There's a very interesting story I'll tell you, which it was a little unclear, but Nagyon érdekes a történetük, amit elmesélek, nem teljesen világos, de in any case, they're devotees of Lord Shiva. minden esetre az Úr Shiva baktái. And for one yuga, they come here to this place. És egy yuga idejéig folyamatosan jönnek erre a helyre. But that yuga ended in 1989. De ennek a yugának 1989-ben vége lett. Of course, Caitanya Charitamrita came out in 1975. Persze a Caitanya Charitamrita 1975-ben jelent meg. Now, I don't know, he'll probably correct me if I'm wrong, but if I remember right, Govinda Maharaj told me he went here. És biztos ki fog javítani, hogyha tévedek, de úgy emlékszem, hogy Govinda Maharaj járt itt. And saw the birds. És látta a I always madarakat. wanted to see the birds. Én nagyon akartam They're látni a on madarakat. top of the hill, and they come on schedule, and they get their sweet rice and ghee. Jönnek a hegy tetejére időben, megkapják az édesrist a gível. Here's they say that they're eagles or vultures. They're called kites. It's a type of bird. Azt mondják, hogy sasok vagy keselyük, valamilyen fajta madár. Anyway, it seems that there were two Vaikuntha guards, Minden esetre úgy tűnik, hogy ők két Vaikunta őr volt, Vaikuntán élő whose őr, name are Chanda and Prachanda. akiket úgy hívtak, hogy Csanda és Pracsanda. And in Satya Yuga, they upset a sage whose name was Tiruva. És a Szatya Jugában felbosszantottak egy bölcset, akit úgy hívtak, hogy Tiruva. So they were cursed to become birds. És meglettek átkozva, hogy madarak legyenek. But they continued to worship Lord Shiva, De továbbra is imádták az Úr and Sivát. they were cursed. Now you birds for one whole Tehát yuga. ez az átok értek őket, hogy meg vagytok átkozva egy egész yuga időtartamáig. Now, according to legend, in Treta Yuga, they became Sampati and Jatayu. A legenda szerint, utána ők lettek Sampati és Jatayu. And in Dwapar Yuga, Tréta now Yugában. Sampati, Jatayu, you know. A Tréta Jugában, és Sampatit és Jatayut ismeritek. From Jatayu was the one who Ravana killed.
Jatayu volt az, when he was trying to protect Sita. Akit Rávana megölt, amikor Jatayu próbálta megvédeni Szitát. And Sampati was his older brother. És Sampati pedig az ő bátyja volt. Then in Dwapar Yuga, they appeared as their names were Shakunatan and Mukunda. És a Dwapara Yugában ők Sankunatan és Mukundan voltak. And in Kali Yuga now they were known as Pusha and Vidata, that's his name. És most a Kali Yugában pedig úgy hívták őket, hogy Pusha és Vidata. I don't know which one this one is. There's a small lake. Van egy kis tó on the top of the hill. A hegy tetején. And they say that the birds' beaks were made that. They scratched it out. És azt mondják, hogy ezeknek a madaraknak a csőre vájta ki azt a tavat, a tónak a medrét. And there's also there are different references. Yeah, something got lost here. There was some more. There's sculptures of them that date back to the 7th century. Vannak ott szobrok róluk a 7. századból. And there's one stone where they would go and clean their beaks. Van egy kő, amin mindig megtisztították a csőrüket. So you can see the marks of their beaks in that stone. És a csőrüknek a karcolásai láthatóak. Anyway, 1989, that was it. Hát 1989-ben ez véget ért. Amazing India. Csodálatos India. So from here the Lord went to Vṛddhakāśītól. Innen az Úr Vṛddhakāśītóba ment. And there he saw a temple of Shvetavaraha. És ott látott egy Shvetavaraha templomot. And there's also Lord Shiva who's dressed in yellow garments. És az Úr Shivát, akinek sárga ruhája volt. Varaha. This is Varaha. This is the temple. Mm-hmm. And this is the temple. Vṛddhakāśītól. And this is Shvetavaraha. Here's Shvetavaraha. And then this Shiali Bhairavi, I saw you put that. There's a picture of Lord Shiva there coming. No, not here. Yeah, you had this coming down from the sky. Oh, that one. That's here. This one? Yeah. What is there some information you got that I don't have? This was for Gosamaj. Shiva was worshipped. The devotees of Shiva were worshipping him. Okay, so Gosamaj and Caitanya Mahaprabhu, that was the next place, where Prabhupada says there's a big lake, and devotees here worship Lord Shiva. Gosamaj volt a következő hely, ahova ment az Úr Caitanya. Itt Prabhupada mondja, hogy van egy nagy tó, és itt az Úr Shiva baktái imádták őt. Next place is called Vedavan. A következő helyet úgy hívják, hogy Vedavan. Another place of Lord Shiva. Szintén az Úr Shiva helye. And here there's an Amrita Linga. És itt van egy Amrita Linga. Again, Kaviraj Goswami says, all the Shiva bhaktas were converted into Vaishnavas. És itt megint Kaviraj Goswami mondja, hogy Shiva baktái mind Vaisnavákká váltak. Then he came to Devastan, aztán Úr Caitanya Devasztánba where ment, there's a temple of Lord Vishnu. ahol egy Úr Vishnu templom van. And there it's discussed that he had a conversation with the followers of Ramanuj. És ott Ramanuja követőkkel beszélgetett. A lot of these temples were existent prior to Ramanuja's time. Sok templom Ramanuja ideje előtt is létezett már. One of the wonderful contributions of Ramanujacharya was to standardize worship in temples. Ramanujácsáryának az egyik fő tevékenysége az volt, hogy templomokban standardizálta az imádatot. That's what he did in Tirupati as well. Ezt csinálta Tirupadiban is. Because the tendency will be that over time deity worship standard decreases. Mert ez a hajlam, hogy idővel a murti imádatnak a standardje megy lefelé.
And that's one of the influences of the age. Ez a kornak a hatása. On the other hand, it's also one of the, or at least one of the reasons for that is that maintenance of deities is redirected. És ugyanakkor a murtik fenntartása is egy ilyen más irányba fordul. Wealth of the deities is taken away. The villages that would naturally sustain the area of the deity, that was used for other purposes. Van, hogy elveszik a murtik vagyonát, azt a területet, amik a murtik fenntartását biztosította, más célra használják. It would mean the local kings, the local politicians, they were no longer believers, so all of those resources were redirected. Ez úgy történt, hogy a helyi vezetők, politikusok nem hívők, és akkor az erőforrásokat másra használják. So pujaris don't feel security, therefore they leave, and so on. És akkor a pujárik nem érzik biztonságban magukat, ők elmennek, és így. That's the whole idea of Nitya Seva. Ez a Nitya Sévának a lényege. Is to ensure that there's funds for maintaining, resources for maintaining the deities and their worshippers. Hogy biztosítsuk azt, hogy vannak erőforrások, amik fenntartják a murtikat és az imádóikat. Then Lord Caitanya went to Kumbhakarna, Kapala. Az Úr Caitanya elment Kumbhakarna Kapálába. That's where Kumbhakarna performed austerities and worshipped Lord Shiva. There he is. Végzett Kumbhakarna lemondásokat és imádta az Úr No wonder he Shivát. has to sleep if his stomach's still so full. Nem csoda, hogy aludnia kell, ha ennyire tele van a hasa. It's a good. I've never seen this picture. It's very interesting. Nagyon érdekes kép. And this is where he worshipped Lord Shiva. És ezen a helyen imádta az Úr Shivát. Interesting that Lord Caitanya went there. Érdekes, hogy az Úr Caitanya elment ide. And then he went to a place called Papanasana. Aztán elment egy helyre, amit úgy hívnak, hogy Papanasana. Now you can see how Lord Caitanya is moving around. Lehet látnia, hogy az Úr Caitanya ide-oda megy. He's considering that he's traveling by foot. He's certainly not taking any shortcuts. Tehát látjuk, hogy gyalog megy, de nem a legrövidebb utat keresi. So first he goes to Kumbhakonam, and then he comes back to Papanasana. Elmegy először Kumbhakonamba, aztán visszajön Papanasanamba, And then he goes to Ranggakshetra. és aztán megy Ranggakshétrára. So as promised, I'm going to stop at 10. És ahogy ígértem, 10-kor meg fogok állni. So I just want to give a little introduction to Ranggakshetra, and then next week we will talk about 3 persons. Egy kis bevezetőt fogok mondani Ranggakshétráról, és a legközelebbi alkalommal 3 szeméről fogunk beszélni. 4. 4-ről. The Bhagavad-gītā brāhmaṇa. A Bhagavad-gītā We brāhmanáról, don't have a name for him. akinek nem tudjuk a nevét. It's interesting. You can just imagine that either devotees who were with him, and of course it's hard to imagine that they were writing anything down on their way. Tehát ugye most miről lehet itt szó, hogy bakták ott voltak az Úr Caitanyával, de persze nehéz elképzelni, hogy ott útközben írogattak. That they were traveling with writing Utaztak, implements. hogy ilyen íróeszközökkel utaztak volna. But by the time they got back to Puri and to sort of write these things, record these things, oh, I forgot his name. És aztán ugye, hogyha meg az, hogy már visszaértek Puriba, és ott kezdték el leírni a dolgokat, akkor hát elfelejtettem a And nevét. so many other people that they got, that they saw along the way. So as soon as things are left to memory, Hare Krishna. Amint csak az emlékezetre bízunk dolgokat, Hare Krishna. Rangaji is an ancient deity. Rangaji egy nagyon-nagyon ősi murti. He was originally worshipped by, I think, Brahma, Őt eredetileg azt hiszem az Úr Brahma imádta, who
passed him on to Vayu, who gave it to Hanuman. Ki továbbadta Hájunak, és aki továbbadta Then Hanumánnak. Lord Ramachandra worshipped him. És ezt az Úr Rámachandra imádta. And he gave him to Vibhishan, És ő megodatta Vibhishannak, Ravana's brother. Rávana testvérének. Vibhishan, he's very big. He's like 6 meters, I think. He's laying down. A fekvő murti az olyan 6 méteres. And he was Vibhishan's sort of traveling deity. Ő volt Vibhishan utazó murtia. So you can imagine how big he was. Képzelhetitek, mekkora volt Vibhishan. And he's on this island in the river Kaveri. És a Kaveri folyó partján, vagy hát a Kaveri folyóban egy szigeten van ő. This is the biggest temple in India. Ez a legnagyobb templom Indiában. It's surrounded by 7 walls. 7 fal veszi körül. You have another picture? Oh, you can see the left hand. Because these baloldali, gopurams are also just gates that they come through. itt a baloldali képen lehet látni, hogy vannak ezek a gópuramok, amik igazából csak kapuk, amiken keresztül megy az ember. And successive devotees, kings built these walls around the temple. És egymást követő királyok építették ezeket a falakat köré. But the main temple is, I think, 60 some odd meters high. A fő templom azt hiszem, hogy olyan 60 méter magas körülbelül. It's extraordinary. Különleges. And it's all carved all the way up. És ez végig faragva van egészen a tetejéig. It isn't just, someone poured some cement from the top. Nem csak, hogy valaki cementet öntött fentről. Or like the pyramids, they just stick some vagy mint a piramisok. Blocks of stone on top of each other. Kő kockákat egymásra építenek. This is the home of the Alvars. Ez az alvárok otthona. He's the presiding deity of the area. És ő a területnek az uralkodó istensége. Maharaj Kulashekar, Yamunacharya, Ramanujacharya, they all lived here. Kulashekar Maharaj, Yamunacharya és Ramanuja mind itt éltek. And one of the Alvars is also a lady. Az alvárok között van egy hölgy is. I don't know if you've heard of her, Andal. Nem tudom, hogy hallottatok-e róla, ő Andal. And she's an incarnation of Lakshmi Devi. Ő Lakshmi Devi inkarnációja. And then she got married to the deity. Aki a Murtihoz ment férhez. And before they knew who she was, she used to make the garlands for the deity. Mielőtt tudták volna, hogy ki ő szokta fűzni a virágfüzéreket a Murtinak. Now I don't know for which deity. Let's see a picture of him. Nem tudom, hogy melyik Murtinak. Because let me tell this story. So she would make the garland, and then she would try out the garland. Mert hadd meséljem el a történetet, tehát megfűzte a virágfüzért, és aztán magára próbálta. Now I take it that means trying out the garland for the Utsav Murti right in the front. És azt gondolnám, hogy ez az előtte levő Utsav Murtinak a füzére lehetett. Not for him who's laying down. Nem pedig azért, aki fekszik. Because he's so big. Mert olyan hatalmas. And they say that he's just all fused shalagram shilas. És azt mondják, hogy ő igazából egymásba olvadt salagram silákból van. Anyhow, obviously when you make a garland, you don't try it out. Nyilvánvaló, hogy amikor az ember virágfüzért készít az Úrnak, So azt nem that was próbálja her magára. practice. She would just come to see to make sure that they looked right. De ő meg ezt csinálta, csak hogy lássa, hogy jó lett. So when one of the saints saw this was going on, then they told her, you can't do this, and they stopped her from doing that service. És amikor az egyik szent ezt észrevette, akkor rögtön leállította, hogy hát ilyet nem lehet csinálni, és akkor nem csinálta ezt a szolgálatot. Not Balaji, but Rangaji, he in a dream appeared to them and told them, no, you got it all wrong. It's okay to try it out. És akkor Rangaji megjelent az álmába, és mondta, hogy nem, ez csak hagyja, de ez nem baj, hogy ő felpróbálja. Make sure that it's right. Csak azt akarja, hogy tényleg jó legyen. And besides that, I want to marry her. És amúgy meg feleségül akarom venni.
So they had a wedding. És akkor And tartottak egy they have actually a esküvőt. shrine for her inside the temple. És van egy kis, hát egy ilyen kis templomocska a nagy templomon belül a számára. Prabhupada gives this Szentély. interesting information. Prabhupada egy érdekes dolgot mond. He says that it seems that some Muslims came down this far south. Hogy voltak olyan muszlimok, akik ilyen messzi délre eljöttek, And they entered, they came to the temple. és bejöttek a templomba, And Prabhupada gives this interesting information that they killed 1,200 devotees here. és Prabhupada egy érdekes dolgot mond, hogy 1200 baktát megöltek itt. Get ready. Készüljetek. So the devotees are not above being in that situation. A bakták nem állnak felette annak, hogy egy ilyen But helyzetbe obviously kerülhessenek. they knew that army was advancing. Persze tudták, hogy jön ez a hadsereg, So they took the deity. úgyhogy fogták a murtit, This was in the 1300s. ez az 1300-as években volt, And they took the deity and they took him to Tirupati, és fogták a murtit és elvitték Tirupatiba. which is interesting. That means they took him north. Ami érdekes, az azt jelenti, hogy északra vitték. I would assume that the Muslims were coming from the north anyway. Azt gondolnám, hogy a muszlimok eleve északról jöttek, But whatever the situation, they took him north, and Rangaji was there in Tirumala for quite some years. de bárhogy is volt, északra vitték, és Rangaji valahány évet Tirumalában töltött. And he was reinstalled here. És aztán itt visszahozták, és újra itt avatták be. So sometimes those things happen. Néha történnek ilyen dolgok. I think I'd already mentioned before. Vrindavan is very close to Mathura. Azt hiszem, hogy már említettem valamikor, hogy Vrindavan nagyon közel van Mathurához. Mathura is on the road into India. Mathura az Indiába bevezető úton van. So from the west, there's only one way to get into India. That's through a pass in Afghanistan and through Pakistan. Nyugaton csak egy hely van, ahonnan be lehet jönni, Pakisztánon, Afganisztánon keresztül. Yeah, what's now Pakistan? It was Ami India ma before. Pakisztán. And so the road came through Mathura. Tehát az út az Mathurán keresztül jött, And that's why Mathura was so often sacked. és ezért Mathurát olyan gyakran megtámadták. And because Vrindavan's 8 miles away, so Vrindavan was also fair game. És mivel Vrindavan csak 8 mérföldre van tőle, ezért ő is áldozatul Especially when esett. they hear there's deities, there's temples, there's riches. Főleg amikor hallják, hogy ott vannak murtik, templomok, vagyon. So there were many times that the devotees were massacred. Sokszor volt, hogy lemészároltak baktákat. And then unfortunately places like Nandagram, Barshana, Gokula, because they were all elevated places, they were good places to have wars. És Nandagram, Varsana és Gokula mind magasan vannak, és ezért így jó helynek bizonyultak a háborúkhoz. So whether this was with the Mongols, with the British, anyway, it was. Mogulokkal, angolokkal, bárkikkel is volt. This is the risk of worshipping in the material world. Ez a kockázata annak, amikor az anyagi világban végezzük az imádatot. That's why I better go to the spiritual world. Ezért jobb a lelki világba menni. So the Bhagavad-gītā brāhmaṇa, Gopal Bhatta Goswami, Venkata Bhatta, and Prabodhananda Saraswati. These 4 persons we will speak about next week. Tehát erről a 4 személyről lesz szó jövő héten. I'm glad that we have next week's seminar to dedicate to them. Örülök, hogy a jövő heti leckét nekik tudjuk szentelni. And I'm glad that I'm all prepared for it as well. I don't have to do any És more örülök, work. hogy már a jegyzeteimet mind elkészítettem róluk. Took me a day and a half invested time. Másfél napot kellett ebbe That means befektetnem, day and a half off my writing. amit nem az írással töltöttem. So Lord Caitanya arrived Tehát az in Úr Caitanya Ranggakshetra. megérkezett And Ranggakshétrára. he's going to do some real wonders and miracles. És igazi csodákat fog itt tenni. But one of the important things that I'll leave you with is a thought.
Az egyik fontos dolog, amit itt hagyok nektek, hogy gondolkodjatok rajta, nowhere else aside from Puri did Caitanya Mahaprabhu stay this long. hogy Purin kívül sehol máshol nem töltött ilyen hosszú időt az Úr Caitanya. Chaitanya Mahaprabhu will stay here for 4 months. Caitanya Mahaprabhu 4 hónapig itt volt. He didn't stay in Vṛddhakāśītól for 4 months. Vrindavanban nem töltött 4 hónapot. And this became, as we'll see, his preaching base. És fogjuk látni, hogy ez lett a prédikálásának a bázisa. Lord Chaitanya had reason for coming here and staying here. Megvolt az oka annak, hogy az Úr Chaitanya eljött ide és itt maradt. And he had reason for his eternal associates to also take birth here. És annak is megvolt az oka, amiért az örök társai itt születtek namely meg. Gopal Bhatta Goswami and Prabodhananda Saraswati. Gopal Bhatta Goswami és Prabodhananda Saraswati. It looks like they're Sri Vaishnavas, but they're actually gopis. Úgy tűnik, hogy ők Sri Vaishnavák, de valójában gópik. But next week, Következő héten. thank you all very much, everybody. Köszönöm szépen mindenkinek. Jai Nitagore Premanandi Dob. Krishna, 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 Hey. Krishna, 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 Hey. Hey, Krishna, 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 Rakshama. Mahaprabhu ki jai. See everybody next week. Hare Krishna. Gaur Bhakta-vrinda ki jai. Hare Krishna, everybody. Hare Krishna mindenkinek. And welcome to the 10th installment of Lord Chaitanya's travels. És szeretettel köszöntünk mindenkit az Úr Chaitanya utazásainak a 10. részében. Today, Caitanya Mahaprabhu, we're going to be reviewing how Caitanya Mahaprabhu just resides in Ranggakshetra. A mai témánk arról fog szólni, hogy Caitanya Mahaprabhu Ranggakshetrán volt. Which means that he's not really traveling anywhere. Ami azt jelenti, hogy ebben az időszakban nem igazán utazott sehova. And that in itself is quite significant. Ez önmagában nagyon jelentős. And I touched on that yesterday, last week. Last week. És múlt héten ezt már ugye említettem. Let's review that a little more this week. És most erről fogunk többet beszélni ezen a héten. Trying to get comfortable because I've got cramps everywhere. But before we start, let me mention a few things. De mielőtt elkezdjük, hadd említsek néhány dolgot. There's a list of a few things. I'm going to try and go through them quickly. Van egy listám, amin gyorsan át fogok menni. On Friday, at least Friday here
in Hungary, that was Akshaya Tritiya. Magyarországon pénteken volt Akshaya Tritiya. And that, amongst other things, began as I know, matching donation program for the TOVP. És azt hiszem, hogy akkor volt egy ilyen párhuzamos program a TOVP-nek, a Védikus Planetárium. Matching donation. Egy olyan program, amikor az adományokat így kiegészítették. Hogy that whatever donation someone gives, it is matched. Hogy valaki ad valamennyi adományt, és akkor azt ugyanannyit hozzátesznek. I think I remember correctly. Azt hiszem, hogy helyesen emlékszem. Erre nem lesz majd. Hey, majd ide rakom. So, of all of our international projects, TOVP is certainly the most glorious. És az összes nemzetközi projektünk közül a TOVP a legdicsőségesebb. So if you want to make a good investment in your spiritual life, úgyhogy ha egy jó befektetést akartok tenni a lelki életetekben, you want to make good investment in your material life, jó befektetést akartok az anyagi életetekben, then invest in the TOVP. Akkor fektessetek be a TOVP-be. It will come back in different ways. És különböző módokon fog ez megtérülni. And there's facility for bigger donation and little donation. És van lehetőség kisebb adományra és nagyobb adományra. You don't have to be wealthy in order to donate. Nem kell vagyonosnak lenni ahhoz, hogy tudjatok adományozni. So, now talking about donation. Most pedig, hogy ha már adományokról van szó, I'm going to go through a list of names quickly. Említeni fogok neveket gyorsan. This week we had a tsunami. Ezen a héten volt egy cunami. It was a good tsunami. Egy jó cunami. It was a tsunami of Nitya Sevas. Nitya Seva cunami volt. And I have to admit that it was inspired probably partially by Akshaya Tritiya. És el kell ismernem, hogy ezt valószínűleg az Akshaya Tritiya inspirálta. Some highly motivated devotees. Néhány nagyon motivált baktát. Okay, we start with our king. Először is kezdjük a királyunkkal. The king of Nitya Sevas. A Nitya Seva királlyal. Fekete Balázs started his 7th Nitya Seva. Fekete Balázs elkezdte a 7. Nitya Séváját. So some of his friends who either can't make everything, then he also does sort of matching. You give this much, I'll cover the rest. Csinál ilyet a barátaival, hogy inspirálja őket, adjál valamennyit, én pedig a többit kiegészítem. And no, he's not a bank robber. És nem bankrabló. He's just from Eger, and that's almost the same. Csak Egerből származik, ami majdnem olyan. Okay, then here we have other payments. Barshi András, Radha Krishnadas and family are GBC. Farkas Magdona and family. And 2 other families who are very humble, they don't want to be mentioned by name. És rajtuk kívül 2 család, akik kérték, hogy ne említsük a nevüket, nagyon alázatosak. And that's not all. És ez nem minden. Then Barabás Barbara and Pavlicek Attila and Amador, my old friend Amador, who also has a pianist son, Amador Fuentes Manzor. Régi barátom, akinek van egy zongorázó fia. And aside from that, we also got one-off donations. És kaptunk ilyen alkalmi adományt is. Towards Nitya Seva. A Nitya Sévához. So let me tell you that next week is a special week. Hogy mondjam el nektek, hogy a jövő hét egy különleges hét. It only happens once in 72 years. 72 évben csak egyszer van ilyen. And there's Akshaya Tritiya next Friday also. És következő pénteken is van Akshaya Tritiya. This is written in the Shiva Samhita. Erről a Shiva Samhita ír. Okay, now we move on to a festival that's happening in 2 weeks' time. Most pedig egy fesztivált szeretnék említeni, ami 2 hét múlva lesz. That is our Nishinga Chaturdasi observance. Ekkor ünnepeljük a Nisimha Chaturdasit.
although Nishinga Chaturdasi is on an earlier day during the week. Habár a hét folyamán egy korábbi napon lesz Nisimha Chaturdasi. Usually we have a national observance that facilitates everyone to come here. Általában van egy nemzeti ünnepünk, amikor mindenki el tud ide jönni. And the actual festival is also observed on the day. Azon a napon, amikor esik Nisimha Chaturdasi, akkor is megünnepeljük. But obviously it can't be done in the same way because if it's on a weekday. De hogyha ez hétköznapra esik, akkor nem tudjuk ugyanúgy ünnepelni. And then devotees would come to Krishna Valley and we'd have a great festival together. És akkor ez úgy szokott lenni, hogy a bakták eljönnek Krisna-völgybe, és itt együtt ünneplünk. So we're going to have a great festival, but once again, as last year, it's going to be virtual. Szóval lesz most is nagy fesztivál, de ugyanúgy, mint tavaly, most is virtuális lesz. Krishna Valley will be closed even to our regular guests, tourist guests. Krisna-völgy zárva lesz, még a turisták számára is. And it will, as last year, everything will be broadcast on the internet. És mint tavaly, mindent közvetíteni fogunk az interneten. Even better quality than last year's great quality. Még jobb minőségben, mint a tavalyi kiváló minőség. We will be having a guest speaker giving class. Vendég előadó fog leckét tartani. And then in the afternoon we have initiation. És aztán lesz avatás. And initiates in Hungary are able to attend. És a magyar bakták, akik avatást kapnak, ők el tudnak jönni. No one else. Senki más. So we'll be checking at the gate who all of a sudden have a huge wave of initiates. Majd a kapunál ellenőrizni fogjuk, hogy ne egy hatalmas hulláma legyen most az avatást. People wanting to get reinitiated. Valaki újra avatást akar esetleg. Okay, and yes, on the disciple conferences, websites, és a tanítványi csatornákon, honlapokon devotees will find information to give whatever guru dakshina they would like to send at that time. Volt információ azzal kapcsolatban, hogy tudtok guru daksinát adni. This is what we did last year. Ezt csináltuk tavaly is. But one thing what we did last year that wasn't so ideal was that these donations came into every existent account of the Hungarian yatra. De ami nem volt ideális tavaly, hogy a játra összes létező bankszámlájára küldtek a bakták adományokat. So it made problems for the accountants. És ez probléma volt a könyvelőknek. The greatest problem was is that they weren't tagged properly. It did not say SRS Dakshina. És a fő probléma az volt, hogy a bakták nem jelölték meg, hogy milyen célra küldik, nem írták bele, hogy SRS Dakshina. True that whatever the Dakshina is going to go for Krishna Valley beautification. Kétségtelen, hogy bármilyen daksinát is ajánlotok fel, azt Krisna-völgy szépítésére fogjuk fordítani. But when it's not tagged like that and you send it to another account, it may end up being used for some other purpose. De hogyha nem jelölitek meg, hogy ez az SRS Guru Daksina, akkor valamilyen más számlára kerülhet és más célra lehet felhasználni. And then we have difficulty in acknowledging that donation. És akkor az is nehéz, hogy megköszönjük azt az adományt. Wow, especially when you can't even identify the account that it came from. Főleg, hogyha még nem is tudjuk azonosítani. So it helps also put your name there. Szóval légy szíves, a neveteket is írjátok rá. What these accounts, there's only two accounts, one bank account, one PayPal account. Tehát az a kérés, hogy két helyre küldjetek, egy bankszámlára vagy egy PayPal számlára. And that you can see on the conferences and websites. És ezt a tanítványi konferenciákon, weboldalakon megtaláljátok. Okay. Life in a faltering world. Élet egy kizökkent világban. If you think this world is not faltering, you're living in another dimension. Ha nem gondolod, hogy ez a világ kizökkent, akkor másik dimenzióban élsz. So this is the book that we've made from the vlogs, the little videos that we do over the last 3-4 years. Ezt a könyvet vlogokból, kis videókból készítettük az elmúlt pár évben készült The videókból. scripts have been
transformed into short meditations. Ezeknek a szövegeiből rövid meditációkat készítettünk. And there's altogether, well, of course I've already done this before, but we're just doing this again. Erről már volt szó, de most újra említem. There's 87 different entries. 87 kis fejezet van benne. Under the following chapters. A következő fejezetekben. Some of the chapters. Ilyen összefoglaló spiritual philosophy, spirituális COVID, filozófia, sustainability, koronavírus, a természet health és a and fenntartható életmód. Yoga. Where would be without yoga? Yoga, hol lennénk yoga nélkül? Meditation and the mind. Meditáció és az elme. So it's available. Elérhető. We get a very wonderful response from this, particularly from people who know a little about Krishna consciousness. Nagyon jó visszajelzéseket kapunk olyanoktól, akik tudnak már valamit a Krishna tudatról, but who aren't devotees. De akik nem bakták. Parents, friends, szülők, relatives, barátok, rokonok, in-laws. A házastársnak a családja. Yeah. They don't even have a Hungarian name for it. Sometimes some people think they're not worthy of another name. And just to people in general, they're a very good preaching tool. És csak úgy általában az emberektől nagyon jó prédikáló eszköz. Good to sort of bring people a few steps forward. Segít, hogy az emberek egy pár lépést tegyenek előre. And we have a new website that you can order this at. Van egy új honlapunk, ahonnan ez megrendelhető. Which is not visible here. Oh, there it is up there. bhaktiyoga.shop. bhaktiyoga.shop, ez a cím. It's a unique title. It's our own title. Nagyon egyedi, ez a mi saját egyedi cím. And the book is in English and Hungarian. És a könyv elérhető angolul is és magyarul is. And if you want to order in bulk quantity, that's very welcome. És hogyha valaki szeretne nagyban rendelni, akkor szeretettel fogadjuk. We give special rates for that. Az külön árat. But if you want to know more, then more will be there also on the disciple forums. Hogyha szeretnétek többet tudni, akkor majd a tanítványi fórumokon lesz információ. It is a faltering world. És ez egy kizökkent világ. Nowadays, the news or the media, it's almost like going to the movies. Manapság a hírek vagy a média olyan, mint moziba menni. And unfortunately, we can see how India is really being devastated by the virus. És látjuk, hogy a vírus micsoda pusztulást okoz Indiában. There's also real disturbance and war and strife in so many different parts of the world. És annyi probléma és nehézség és háború van a világ különböző részein. Don't think this is just going to be on the TV in your computer. Ne gondoljátok azt, hogy ez csak a tévében fog menni, vagy a számítógépeteken. It will be in the backyard sometime in the future. Nem sokára a kertetekben is menni fog. Things just don't happen to other people, they also happen to us. A dolgok nem csak másokkal történnek, velünk is történnek. But we should keep the unfortunate people and especially the devotees who are in these difficult situations within our prayers. De tartsuk a szerencsétlen embereket, és főleg a baktákat, akik ilyen nehéz körülmények között vannak, az imáinkban tartsuk őket. And really suffering and hardship is a really relative thing. A szenvedés és a nehézség igazából egy relatív dolog. Sometimes when we're living in abundance, we think we've got it bad. Van, amikor bőségben élünk, és azt gondoljuk, hogy rossz a sorsunk. But there are other people who've got it bad. De vannak olyanok, mások, akiknek igazából rossz a sorsuk. And unfortunately, that's the nature of this material world. Sajnos ez a természete az anyagi világnak. And here we are. We're now in Rangakshetra. És itt vagyunk most Rangakshétrán. And how did Caitanya Mahaprabhu get here? Oh, no, we're not in Rangakshetra. We're in Pakshitirtha. És még nem Rangakshétrán vagyunk, hanem Pakshitirtán. Now, you see
two pictures here. Itt láttok két képet. This is the pillar. Ez az oszlop. Is your God in that pillar? Isten benne van ebben az oszlopban? And that link, my good friend Yadubar Prabhu, who's following on the Sunday programs. És a kedves barátom Yadubara Prabhu, aki nézni szokta ezeket a vasárnapi leckéket. He sent me these two links. These are films that he made. Ő küldte ezt a két linket, ezeket a filmeket ő maga készítette. The top one is about Ahovilam. A felső az Ahovilamról szól. So if you want to see about that, it's a wonderful exploration of the different Nishinga temples there. Úgyhogy ha szeretnétek megnézni, akkor ezen a linken megtaláljátok, gyönyörű képek vannak a Nisimhadev templomokról. The below is a film that he made in 1986 for Caitanya Mahaprabhu's 500th anniversary. És az alsó pedig egy film, amit Caitanya Mahaprabhu 500. születésének 500. évfordulójára készített 86-ban. And we're going to show a little clip of that, right? És ebből egy kis klippet be fogunk Because játszani. the birds are still there. Mert a madarak akkor még ott voltak. That was 1986. És az 86-ban volt, And it was in 1986-ban. 89 that they disappeared. És actually 98. Oh, 98. És 98-ban tűntek 98. el. Okay. 500 feet up in the hills at Pakshi Tirtha, Sri Caitanya visited another temple of Lord Shiva. It is said that two birds have been going to this temple daily to receive food from the temple priest since time immemorial. Csak ez a részlet. Okay, there's your darshan. Itt van a darshan. It's amazing, it's such a steep hill. Elképesztő, hogy milyen meredek hegy. It's sort of a unique feature in India. You've been to Vrindavan. Egy egyedi vonása Indiának, voltatok már Vrindavanban. You've got these pastures and all of a sudden, pop, these hills just come out. Hogy vannak ezek a sík felszínek, és akkor hirtelen csak így kiugrik valami hegy. So it's Nandagram. Nandagram is ilyen. And so is Varshana. Varsana. Usually, you know, you have foothills and they grow like the Himalayas, and then it goes into bigger and bigger mountains. Ugye általában úgy van, hogy vannak kisebb hegyek, és aztán úgy nőnek ki a nagyobb hegyek, mint a Himalájáknál. And of course, these are special personalities. In the case of Varshana, it's Lord Brahma. In the case of Nandagram, it's Lord Shiva. És persze ezek különleges személyiségek. Ugye Varsana az maga az úr Brahma, és Nandagram maga az úr Shiva. So they did really just plop down there. Igazából csak oda úgy megérkeztek. But there are others I've seen when we were on Padayatra. I've seen other, you just walk along and all of a sudden it's like it looks like it just fell out of nowhere. Pádajátrán is láttam ilyet, hogy csak megy az ember, és akkor egyszer csak ott megjelenik egy hegy előtte, mint hogy a semmiből lett volna. Hill sort of size. Ilyen hegyek. Okay, now we are in Rangakshētra. Most már Rangakshētrán vagyunk. And well, here's all how Caitanya Mahaprabhu had traveled. Itt látjátok, hogy Caitanya Mahaprabhu hogy utazott. A long, long way. Hosszú-hosszú utat tett meg. Boy, my glasses are. Oh, it is Homayos. Yes, I don't know why. Oh, I thought that's all right. I thought it was me who was fuzzy, or more fuzzy than I usually am. It's a long way from Puri all the way down to Śrī Raṅgam. Hosszú az út Puritól Śrī Raṅgamig. Now Caitanya Mahaprabhu still goes to the tip and then up on the other side. Caitanya Mahaprabhu fog menni még tovább délre, egészen a csúcsig, és aztán megy vissza a másik oldalon. And what's Caitanya Mahaprabhu doing? És mit csinál Caitanya Mahaprabhu? Then he's chanting. Énekel. Krishna, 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 Hare.
Krishna, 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 Krishna Hare. Krishna, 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 Rakshama. Krishna, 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 Pahima. Rama Raghava Rama Raghava Rama Raghava Rakshama. Krishna Keshava Krishna Keshava Krishna Keshava Pahima. Krishna Keshava Krishna Keshava Krishna Keshava Pahima. Jai Shri Caitanya Mahaprabhu ki jai, Srila Prabhupada ki jai, Jai Nitai Gaur Premanandi. Next picture, we got the other slide. The other map. Have we got the other map going back and forth? Map number 4? No. No, not in this slide. Okay. Caitanya Mahaprabhu came to the river Kaveri. Tehát Caitanya Mahaprabhu megérkezett a Kaveri folyóhoz. From there he went to the, he bathed there. Ott megfürdött. He went to the place of tapasya of Kumbhakarna. Elment Kumbhakarna lemondásának a helyére. There's deity of Lord Shiva there. Ott van egy Úr Shiva Murti. And of course devotees of Lord Shiva. És persze az Úr Shiva baktái. Maybe there's devotees of Kumbhakarna. Lehet, hogy Kumbhakarna baktái is vannak ott. There are devotees of Ravana even to today. Rávanának a mai napig vannak hívei, Actually officially worship Ravana. akik igazából Rávanát imádják. Then he visited another place. És akkor egy másik helyre még elment. Which is called Papanasana. Pápanásana. And then he came back. This is now going east. Then he came back west along the Kaveri to Śrī Raṅgam. Tehát elment ezekre a helyekre keletre, és aztán jött vissza nyugat felé Śrī Raṅgamba. And again Caitanya Mahaprabhu bathed. És aztán megint megfürdött Caitanya Mahaprabhu. I'm just going to give a little introduction to Caitanya Mahaprabhu's activities here. Egy kis bevezetést szeretnék adni Caitanya Mahaprabhu itteni tevékenységeihez. Primary highlight, we're very rich now in the devotees with whom Lord Caitanya is associating. Ez a hely nagyon gazdag a Caitanya Mahaprabhunak a társaival való kapcsolatát illetően. There's someone who we're going to call the Bhagavad-gītā brāhmaṇa. Találkozott itt valakivel, akit úgy fogunk nevezni, hogy a Bhagavad-gītā brāhmaṇa. For some reason we don't have his name. Valamiért nem tudjuk a nevét. We have everybody else's name, but not his. Mindenki másnak a nevét tudjuk, de az övét nem. Then Venkatabhatta. Aztán Venkatabhatta. Caitanya Mahaprabhu's host for 4 months. Aki Caitanya Mahaprabhut 4 hónapig vendégül látta. And Prabodhananda Saraswati Thakur. Aztán Prabodhananda Saraswati Thakur. Who just gets a mention. Aki csak említve van. As well as his son Gopal Bhatta. Illetve a fia is említve van, Gopala Bhatta. But I'm going to bring in other references to these personalities because of their significance. De más helyekről fogok idézni velük kapcsolatban, mert nagyon fontos személyek.
And because Caitanya Mahaprabhu did interact with them, és mert Caitanya Mahaprabhunak volt kapcsolata velük, although Kaviraj Goswami just chooses not to describe it in depth. Habár Kaviraj Goswami valamiért részletesen nem ír róla. We need to always keep in mind Kaviraj Goswami's age. Mindig tartsuk észben Kaviraj Goswaminak a korát. And he writes himself that this is actually, I have a race with time. És ő maga is írja, hogy igazából versenyt fut az idővel. He'd already composed Govinda Lilamrita. Már megírta a Govinda Lilamritát. Gave a commentary on Krishna Karnamrita. Egy magyarázatot fűzött a Krishna Karnamritához. On the basis of this, he was recognized as a Kaviraj. És ezen az alapon ismerték előtt, mint Kaviraja. His literary ability is extraordinary. Az írói képessége rendkívüli. Superlative. A legmagasabb rendű. Supernatural. Természet feletti. Supreme. Legmagasabb rendű. And more. És még ezen is felül van. Who gave that? I don't know. Hogy ezt kiadta, azt nem tudom. Jiva Goswami was the one who was actually giving out, who would give titles. Jiva Goswami adott általában címeket a baktáknak. To Govinda Kaviraj, and he was the one who would give these titles. Például Govinda Kavirajnak ő volt az, aki ilyen címeket adott. Now, Krishna-das Kaviraj Goswami was actually older than him. Krishna-das Kaviraj Goswami igazából idősebb volt nála. So it may have not been suitable for Jiva Goswami to at least make such a presentation. Lehet, hogy nem lett volna illendő, hogy Jiva Goswami But tegye there were ezt. certainly plenty of senior Vaishnavas present who could have inaugurated De that. kétségtelen, hogy volt elég idősebb bakta, aki ezt adhatta. So he's in a race with time, and therefore when he's writing Caitanya Charitamrita, he does certain things to make sure that he's actually getting the substance across. Tehát versenyt futott az idővel, és amikor írta a Caitanya Charitamritát, akkor az volt neki a lényeg, hogy a lényeget átadja. In the beginning of Madhya Lila, he summarizes the whole book. A Madhya Lila elején az egész könyvet összefoglalja. I don't know if I'm going to be able to complete it, so I should just give a summary here. Nem tudom, hogy be fogom-e tudni fejezni, úgyhogy itt össze kell foglalnom. That's what Prabhupada did with the Krishna book. Ezt csinálta Prabhupada a Krishna könyvvel is. Good thing that he did, because Srila Prabhupada was not able to complete Krishna's Vrindavan pastime. És jó, hogy ezt tette, mert Prabhupada nem tudta befejezni a Bhagavatamban a Vrindavani kezdeléseknek a magyarázatát. Krishna's ways are mysterious. Krishnának a tervei rejtélyesek. But even though Kaviraj Goswami did finish his book, how much longer would he have liked to see it? Krishna-das Kaviraj Goswami ugye be tudta fejezni a könyvét, de még mennyi mindent akarhatott látni. There was certainly a lot more, and he repeatedly says this, that I'm just really touching the surface. Annyi minden volt még, és sokszor említi, hogy igazából itt csak a felszínt kapargatom. So we don't get much information from him, therefore we go to other references. És mivel itt nem kapunk tőle olyan sok információt, ezért más forrásokhoz fordultunk. Some references are rock solid. Vannak olyan hivatkozások, amik nagyon szilárdak, nagyon alaposak. Sometimes other references are partially valid. Vannak olyan referenciák, amik részlegesen érvényesek. Which means that they have historical value, but maybe there's some questionable philosophical leanings. Ami azt jelenti, hogy történelmi szempontból értékesek, de lehet, hogy filozófiai szempontból vannak benne megkérdőjelezhető részek. Okay, so let's move on. Menjünk tovább. Caitanya Mahaprabhu came to Rangnakshetra, bathed in the Kaveri. Caitanya Mahaprabhu megérkezett Ranggakshétrára, megfürdött a Kavériben. He visited Rangaji, the main temple. Meglátogatta Rangajit, a fő templomot. I assume there are other temples there.
feltételezem, hogy vannak ott más templomok is. I've never had the opportunity to go. Sosem volt lehetőségem elmenni ide. I don't know who paints it up the top, but you got to have a good sense of balance. Nem tudom, hogy a tetejét kifestette, de jó egyensúlyérzékének kellett lennie. And this is all carved as well. És ez mind faragott. And it's stone. És kő. So you get an idea over there. I read the last time Prabhupada says there are 7 walls. You can see the different walls. És múltkor egy kicsit olvastunk erről, és a baloldali képről kaptok egy benyomást, hogy 7 fal van. And over to the gate in each wall there's always a gopuram, one of these towers. És mindegyik falnál, a kapunál van egy gópuram, egy ilyen torony. That's why you see these spread out towers. Azért látjátok sorra ezeket a tornyokat. Very majestic, really gives you sort of the idea of a Vaikuntha feel. Igaziból pompás, és lehet ezt a Vaikuntha érzetet kapni. And this is Vaikuntha. És ez Vaikuntha. Although all of these sculptings that you can't see is all different incarnations, lilas of different incarnations. És ezek a faragások, ezek különböző inkarnációknak a lilái. Spectacular architecture. Nagyon látványos építészet. This is spectacular India. Ilyen látványos India. India, well, at its best, well, maybe at its best in Kali Yuga. És hát ez a legjobb a Kali Jugában. In previous ages, it was even more. Korábbi korokban még sokkal több minden volt. And Caitanya Mahaprabhu went in the temple and he offered prayers. És Caitanya Mahaprabhu bement a templomba, és az imáit ajánlotta. Offered obeisances. Hódolatát ajánlotta. And then he sang and danced in ecstasy. És aztán énekelt és táncolt extázisban. So it's interesting that Kaviraj Goswami points out that Caitanya Mahaprabhu offered prayers to the Supreme Lord. He's in the mood of a devotee. Érdekes, hogy Kaviraj Goswami említi, hogy az Úr Caitanya imákat ajánlott az Úrnak, a bakta hangulatában van. And at the same time he's offering obeisances, he's offering dandavat. És közben a hódolatát ajánlja, dandavatot ajánl. So this is the role of a charya, to set that example. Ez az ácsárának a szerepe, hogy példát mutat. Lord Caitanya is Rangaji. Az Úr Caitanya, ő Rangaji. So technically he doesn't have to offer obeisances. Technikai szempontból neki nem kell hódolatot ajánlania. He's just offering obeisances to himself. Magának ajánlja a hódolatát. But still, he is not failing to do that, and we can accept that this happens every single day. És mégis megteszi, és ez történik minden áldott nap. This becomes Lord Chaitanya's daily regimen. Ez az Úr Caitanya napi programja. And part of that daily regimen is that every day he goes to the home of a different brāhmaṇa. És a mindennapjának az is a része, hogy elmegy mindig egy másik brāhmaṇa otthonába. He's invited to lunch at the home of a different brāhman. Különböző brahmanák meghívják ebédre. Kaviraj Goswami says he attracted thousands of people and made them chant Hare Krishna. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy emberek ezreit vonzotta, és rávette őket, hogy énekeljék a Hare Krishnát. And the very significant thing, or one of the significant things of Ranga-kshetra is Lord Chaitanya staying here for 4 months. És az egyik különlegessége Ranga-kshetrának az, hogy az Úr Caitanya 4 hónapig itt maradt. Or at least spanning a period of 4 months. Legalább 4 hónap időtartamáig. July to August, anyway, or July, August, September, yeah, and into October. Júliustól októberig. So Caitanya Mahaprabhu staying in one place which he doesn't do elsewhere other than in Jagannath Puri. Tehát Caitanya Mahaprabhu egy helyen maradt, amit máshol nem csinált Jagannath Purin kívül. So in these last 24 years, it was only in Puri and Ranga-kshetra that Caitanya Mahaprabhu is staying fixed. Tehát az utolsó 24 évben Caitanya Mahaprabhu csak Puriban és Ranga-kshetrában maradt egy helyen. Now Puri, Lord Chaitanya staying in Puri is something that's defined by his lila. Amikor az Úr Caitanya Puriban van, akkor ezt a lilája határozza meg. Sachimata said, please don't go very far. So many pilgrims go to Puri, you go and stay there.
Sachimata kérte, hogy ne menjél túl messzi, olyan sok zarándok megy Puriba, és legyél ott. You can't stay at home because it's not right for a sannyasi to live at home. Otthon nem lehetsz, mert egy szanyászi nem lakhat otthon. What to speak of if your young wife is still here. Főleg, hogyha ott van a fiatal felesége. So, all right, go, but don't go too far. Jó, menjél, de ne menjél túl messzire. Imagine if he came down here to Vṛddhakāśītól. Képzeljétek, hogyha ide jött volna Ranggakshétrára. But Vṛddhakāśītól is an issue of choice. De Ranggakshétrát ő választotta. So, we don't know of any other reason that Lord Caitanya is obligated to come here. Nem tudunk más helyekről, ahova az Úr Caitanyának kötelessége volt elmenni. But it's already a predestined choice. De ez már egy előre meghatározott választás volt. In the same way that Ramananda Roy is at Vidyanagar. Ugyanúgy, ahogy Ramananda Roy Vidyanagarban volt. So he is Vishaka Devi. Ő Vishaka Devi. And Lord Caitanya is telling him to come back to Puri, to be with him. Úr Caitanya mondta neki, hogy jöjjön vissza vele Puriba. Here we have other eternal associates who are called from down south now to Vrindavan as their Prabhudatta Desh. Itt vannak más örök társak, akiket az Úr elhívott innen Vrindavanba, mint a Prabhudatta Desájukba. And Lord Caitanya made them take birth over here for a purpose. És oka volt annak, amiért az Úr Caitanya úgy rendezte el, hogy ide születtek. And that we read about at the very beginning of Caitanya Charitamrita, that in order to purify people who aren't purified by the presence of the Ganges or other holy places. És a Caitanya Charitamrita elején olvasunk arról, hogy ennek az volt az oka, hogy megtisztítsanak olyan személyeket, akiket nem tisztított meg a Ganges mint más helyeken. Now the Ganges may not be flowing here. Lehet, hogy a Ganges itt nem folyik. But this is not an impure place. De ez nem egy tisztátalan hely. Rather, Srimad Bhagavatam says that actually in Kali Yuga most of the Vaishnavas live in South India. Sőt, a Srimad Bhagavatam azt mondja, hogy a Kali Yugában a Vaisnavák nagy része Dél-Indiában él. But these devotees will they will continue Lord Caitanya's mission which he began when he came here. De ezek a bakták folytatni fogják az Úr Caitanya misszióját, amit megnyilvánított, amikor eljött ide. And transformed the Sri Vaishnavas into Gaudiya Vaishnavas. És a Sri Vaisnavákból Gaudiya Vaisnavákat csinált. Some of them. Valakikből. I don't know how much trace there is of that now. Nem tudom, hogy ennek most mennyi nyoma van. I know that there are. Do we have pictures of the places where Lord Caitanya stayed? No. There's the place where Caitanya Mahaprabhu stayed is worshipped currently. Azt a helyet, ahol az Úr Caitanya lakott, azt imádják. But Śrī Raṅgam is a stronghold of Sri Vaishnavism. De Śrī Raṅgam igazából a Sri Vaishnavizmusnak a bázisa. So how much Gaudiya Vaishnavism remains down there, I have no idea. Hogy mostanra mennyi maradt fent a Gaudiya Vaishnavizmusból, azt nem tudom. So this became Lord Caitanya's preaching center. Tehát ez lett az Úr Caitanya prédikáló központja. And Lord Caitanya is using the excuse of Chaturmasya. És az Úr Caitanya a Chaturmasya ürügyén maradt itt. It's raining. Esik az eső. Just like today, it's raining. Mint ma esik az eső. It's been raining for quite a while now. Már egy ideje esik. And when it rains in India, it rains. És Indiában, amikor esik, akkor esik. So it really comes down. There's no point in trying to go anywhere. Igazából szakad az eső, és nincs értelme menni valahova. And so they don't. So Caitanya Mahaprabhu considered, all right, this is a good place to stay. És akkor az Úr Caitanya úgy tartotta, hogy ez egy jó hely lesz, ahol megállhatok. Why? Miért? Well, these devotees are here. Hát itt vannak ezek a bakták. Kaviraj goes, Srila Prabhupada gives the reason, is because they're all Vaishnavas. Srila Prabhupada azt az okot említi, hogy azért, mert ők mind Vaisnavák.
Caitanya Mahaprabhu was selective about his association. Caitanya Mahaprabhu nagyon megválogatta a társaságát. And Prabhupada says there were no smartas here. És Prabhupada mondja, hogy itt nem voltak smarták. So everyone was just, they were pure Brahmins, they were pure Vaishnavas. Mindenki tiszta brāhmaṇa, tiszta Vaishnava volt. So we're going to go over, and I hope we have time for that. És most ezt át fogjuk tekinteni, remélem lesz rá idő. How Lord Caitanya revealed himself to the Bhagavad-gītā brāhmaṇa. Hogy az Úr Caitanya hogyan tárta fel magát a Bhagavad-gītā brāhmanának. And then there are the three brothers. Aztán van a három testvér. Headed by Venkatabhata. Akiknek az élén Venkatabhata állt. And then there's Gopal. És aztán van Gopál. Who's either 5 years old. Aki vagy 5 éves volt, or 11 years old. Vagy 11 éves. Depends which shastra you take. Attól függően, hogy melyik szöveget nézzük. Prabhupada says 5 years old. Prabhupada azt mondja, hogy 5 éves volt. I don't know if it's in the text, whether it's Kaviraj Goswami or Srila Prabhupada says. Nem tudom már, hogy a szövegben Kaviraj Goswami mondja ezt, vagy Srila Prabhupada. But Caitanya Charitamrita says 5 years old. De a Caitanya Charitamrita azt mondja, hogy 5 éves volt. And Bhakti Ratnakara says 11. A Bhakti Ratnakara azt mondja, hogy 11 éves volt. He was a boy. Tehát egy kisfiú volt. But he was old enough to massage Caitanya Mahaprabhu's feet daily. De elég idős volt ahhoz, hogy masszírozza Caitanya Mahaprabhu lábait. Okay. So So when Caitanya Mahaprabhu, Kaviraj Goswami says this interesting thing here. Kaviraj Goswami egy érdekes dolgot mond itt. He says, after bathing in the river Kaveri, Caitanya Mahaprabhu saw the temple of Ranganath. Azt mondja, hogy miután megfürdött a Kávéri folyóban, az Úr Caitanya megtekintette Ranganath templomát, offered his ardent prayers and obeisances. ahol szívből jövő imákat mondott, s felajánlotta a hódolatát. Thus he felt himself successful. És az Úr így nagyon sikeresnek érezte magát. I find it very intriguing. What does it mean Lord Caitanya felt himself successful? Ez így nagyon elgondolkodtatott, hogy mit jelent az, hogy az Úr Caitanya sikeresnek érezte magát. It's sort of the type of thing that one can mine. Ez egy olyan dolog, amit az ember tud így bányászni. With Lord Caitanya finally, he felt himself successful. Now I really arrived at a important destination. Azért érezte vajon magát sikeresnek, hogy most egy nagyon fontos helyre érkezett? Now I've come to a place where I'm going to be able to really accentuate my mission. Egy olyan helyre érkezett, ahol igazából hangsúlyozni tudja a misszióját? I've come to reclaim some of my eternal associates. Azért jöttem, hogy visszakapjam az örök társaimat, néhány örök társamat. Or, as you saw in the picture, I've come a long way. Vagy ahogy a képen láttátok, hosszú utat megtettem. In other words, Rangakshētra was such a historical, geographical marker. Vagyis Rangakshētra egy igazi történelmi, földrajzi hely volt. Wow, I'm all the way down here. Na hát most már itt vagyok egészen délen. Because he walked. Mert gyalog jött. 1,500 kilometers up to now. Most már 15. almost 2000. Almost 2,000 kilometers. Most már majdnem 2000 kilométert megtett. So 2,000 kilometers is equivalent to walking from Delhi to Calcutta. 2000 kilométer az annyi, mint hogyha valaki elsétálna Delhiből Kolkattába. And there's no 2,000 distance in Hungary. Magyarországon nincs 2000 kilométeres táv. Maybe the circumference is 2,000. Talán you walk around it. Kerülete az országnak annyi, ha körbejárod. 2,000 kilometers. I can't remember. Abhimanyu will remember. It's either 1,800 kilometers or 1,800 miles from Budapest to London. Vagy 1800 kilométer, vagy 1800 mérföld, nem emlékszem, Abhimanyu emlékezne rá. Ez a táv, hogyha valaki vezet Budapesttől Londonig. We used to drive it in the motorhome. Régebben lakókocsival vezettünk mindig. Probably did it 50 times. Legalább 50-szer megtettük ezt az utat. So it's a long way. Hosszú út. It gives you an idea of how enormous, this is a subcontinent, India.
Tehát itt egy fél kontinens igazából India, és az ad egy elképzelést a távolságról. Puri is already south. Puri már délen van. And Rangakshetra isn't at the tip of India. És Rangakshetra az még nem a legalsó pontja Indiának. So Lord Caitanya felt himself successful. Tehát az Úr Caitanya sikeresnek érezte magát. And now he's going to take a break. És most meg fog állni. He doesn't have to keep walking. Nem kell tovább mennie. It's sort of a relief. You're just going, and it's good now to get a bit of a break. Egy kicsit így megkönnyebbül az ember, hogy mentem, és most egy kicsit megállok. And sometimes we need that. Sometimes we need to really disconnect. Néha szükség van erre, hogy az ember igazából így kikapcsolódjon. And he met the priests of the temple, some of the priests of the temple. És találkozott a templom néhány papjával. Were three brothers. 3 testvérrel. Venkata Bhatta and Tirumalai Bhatta and Prabodhananda. Ők 3-an voltak a testvérek. They were all Bhattas. Mindegyik Bhatta volt. Although they weren't actually locals, according to Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, they came from elsewhere. Bár helyiek voltak, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur szerint máshonnan érkeztek ide. In Caitanya Charitamrita, it's quite interesting. You see that people really migrated a lot. A Caitanya Charitamritában látjuk, hogy az emberek olyan sokat vándoroltak. Rup Sanatan's father came up to Stilet. Rup Sanatan apja eljött felfelé Stiletbe. Jagannath Mishra and his predecessors, they also moved to Mayapur. Jagannath Mishra és az ő elődjei is Mayapurba költöztek, valahonnan máshonnan. A lot of it had to do with political influences. Ennek sokszor politikai oka volt. Brahmins felt ostracized. Brāhmaṇák úgy érezték, hogy kiközösítik őket. Sometimes it was due to non-devotional influences, such as the Moguls or Turks and so on, who had invaded. Néha ez mogul vagy török hatásnak volt köszönhető, akik jöttek hódítani. And they were the ruling class. És ők uralkodtak. So if they were persecuting in some place. Volt, hogy üldözték a baktákat. I was just reading recently that Nawab Hussain Shah, when he met Sanatana Goswami. Nemrég olvastam, hogy amikor Nawab Hussain Shah találkozott Sanatana Goswamival, and first met him before he was in his employ. Először találkozott vele, mert először ugye tehát neki dolgozott. And he asked him, he realized how Sanatana Goswami, how intelligent he was. És akkor látta, hogy milyen intelligens Sanatana Goswami. So he needed a prime minister. És neki szüksége volt egy He needed miniszterelnökre. someone to organize things. Valakire, aki megszervezi a dolgokat. So he told Sanatana Goswami, I'll give you a good job. Please come work for me. És akkor mondta Sanatana Goswaminak, hogy adok neked egy jó állást, gyere, dolgozz nekem. So, but everything you stand for is opposite to what I stand for. És Sanatana Goswami gondolt, hogy hát minden az, amit te képviselsz, az az ellentéte annak, amit én képviselek. Anyway, long story short, Nawab Hussain Shah said, listen, every day I'm killing 100 Brahmins until you decide to work for me. És akkor a Nawab azt mondta neki, hogy jó, hát akkor minden nap meg fogok ölni 100 bráhmanát, amíg úgy nem döntesz, hogy nekem fogsz dolgozni. So these are the people who were in charge. Tehát ilyen vezetők voltak. And so it caused, and of course Sanatana Goswami had to take up the job that day. És akkor Sanatana Goswaminak el kellett aznap fogadnia ezt az állásajánlatot. And Rupa Goswami was in the same situation. És Rupa Goswami ugyanilyen helyzetben volt. So they were forced into. Tehát rá voltak kényszerítve erre. Sometimes wonder, well, why would they do it? Mert néha így felmerülhet, hogy hát vajon miért tették ezt. They didn't really have any choice. Nem volt választásuk igazából. Possibly if Nawab Hussain Shah said, I'm going to kill you, they would have said, okay, go ahead. Ha azt mondta volna a Nawab, hogy hát meg foglak ölni téged, akkor azt mondták volna, hogy jó, hát ölj meg. But he was clever too. De ő is okos volt. He knew that, so he said, no, I'll kill the others instead. Ezt tudta, és ezért azt mondta, hogy másokat fogok megölni.
So there was a lot of migration. People would come and go, travel throughout India. Tehát sokat vándoroltak az emberek, jöttek, mentek, átutaztak Indián. Although, I don't know, there are 14 or 15 primary languages in India even now. A mai napig Indiában van 14 vagy 15 fő nyelv. Hindi is the main one, but then there are so many others. Hindi a legfőbb, de van sok másik is. They're all derivatives generally from Sanskrit. Általában mindegyik a szanszkritnek valamilyen származéka. So he met Venkatabhatta, tehát találkozott Venkatabattával, who was a great devotee of Lakshmi Narayan, aki Lakshmi Nárayana baktája volt. as well as his brother Tirumala Bhatta. És a testvére Tirumalai Bhatta is. Now, some other reference says that the third brother, Prabodhananda Bhatta, van olyan hivatkozás, ahol azt olvashatjuk, hogy Prabodhananda Bhatta, if that was his name, ha ez volt a neve, because this Prabodhananda doesn't sound like a South Indian name. Mert ez a Prabodhananda, ez nem hangzik dél-indiai névnek. But whatever the case may be, that he was sort of inclined toward monism. Hogy ő neki meg a monizmus felé volt hajlama. And Gopal somehow from his obviously past life, és Gopál pedig valahogy az előző életéből he was just a devotee of Krishna from birth. Krishna baktája volt a születésétől fogva. So they were all worshippers of Lakshmi Narayan. It's not that they don't know about Krishna. Ők mind Lakshmi Nárayana imádói voltak, nemhogy nem tudtak Krishnáról, Or Srimad Bhagavatam or Krishna's pastimes. vagy a Srimad Bhagavatamról és Krishna kezdteléseiről. The difference is they think that Lord Narayan is the supreme personality of God. A különbség az, hogy ők azt gondolják, hogy az Úr Nárayan az Istenség legfelsőbb And he személyisége, appears as Krishna, aki megjelenik Krishnaként. rather than Gaudiya's perspective that Krishna is the supreme personality of Ellentétben God. a Gaudiák szemléletével, akik azt vallják, hogy Krishna az Istenség legfelsőbb személyisége, And he manifests as Narayan. és ő nyilvánul meg Nárayanként. Now that difference of opinion continues on here. És ez a véleménykülönbség, ez folytatódik. Part of Lord Chaitanya's mission is to set this straight. És az Úr Chaitanya missziójának az egyik része az, hogy ezt tisztába tegye. Although it's also interesting because if you go to Vaikuntha, Habár érdekes amiatt is, hogyha valaki elmegy Vaikuntára, not that I'm recommending it, nem mintha ezt javasolnám, but if you go to Vaikuntha, they also think that Krishna is an incarnation of Lord Narayan. de ha elmész Vaikuntára, az ott lakók is azt gondolják, hogy Krishna Nárayana inkarnációja. This is what we get from Sanatana Goswami, Ezt Sanatana Goswamitól tudjuk that meg. Vṛddhakāśītól, that the residents of Vaikuntha Dutas, they're talking with Gop Kumar, and they say, yes, he appears as a cowherd boy. A Bhagavad-gītából, hogy igen, Gopa Kumar úgy jelenik meg, mint egy tehénpásztor fiú. But we don't really approve of it. This is demeaning the Lord's position. De igazából ez így csökkenti az Úrnak a helyzetét, ezt mi nem igazából ismerjük el. So, Venkatabhatta saw Lord Chaitanya. Tehát Venkatabatta látta az Úr Chaitanyát, And the tradition of Vaishnavas is when you, the Brahmins, when you see a sannyasi, you invite him for lunch. és az a tradíció, hogyha valaki meglát egy szanyászit, akkor meghívja ebédelni. This is the grihastha's duty, dharma. Ez a grihaszták kötelessége, a grihaszták dharmája. Grihastha's dharma is to feed others, A grihaszták dharmája az, hogy etessenek másokat, and one of those others is guests. és az egyik a mások közül a vendégek. Others are the demigods, others are animals, others is the supreme personality of Etetniük kell a Godhead. félisteneket, az állatokat, az Istenség legfelsőbb személyiségét. Panchayagya, you have to daily feed 5 people. Van ez a panchayagya, naponta meg kell etetni 5 személyt. And you don't fulfill that role by feeding yourself. És ezt nem teljesíted azáltal, hogy magadat eteted. But if you can't feed 5, then you can feed a guest, De ha nem tudod az 5-öt etetni, akkor megetethetsz egy vendéget, you can feed Krishna, megetetheted Krisnát, or you can feed the cows. vagy megetetheted a teheneket. Any one will serve the purpose of the other 5. Hogyha ezek közül az egyiket csinálod, akkor ezzel beteljesíted mind az 5-nek az etetését. Demigods doesn't do it. A félistenek az nem teljesíti.
And feeding yourself doesn't do it. És ha magadat eteted csak, az sem Even though you may teljesíti. think, well, I'm a brahmana. Valaki azt mondja, hogy hát én egy brāhmana vagyok, most megetettem magam. So he saw him and he invited him for lunch. És akkor látta az Úr Caitanyát, és meghívta őt ebédre. And Lord Caitanya came to his home. És az Úr Caitanya megjött az otthonába. And again, he's a well-off Brahmin. És egy jómódú brāhmana volt. Extremely wealthy temple. Egy nagyon gazdag templomban. That means that the Savites are also wealthy. Ami azt jelenti, hogy az ott szolgáló bakták is nagyon gazdagok This is voltak. what our hope is with Nitya Seva. Ez a reményünk a Nitya Sévával. We want Radhesham to be wealthy. Szeretnénk, hogy Radhesham gazdag We don't legyen. want the Savites to be wealthy. Nem azt akarjuk, hogy a szolgái gazdagok But we legyenek, want them to be comfortable. de azt akarjuk, hogy kényelmesen And élhessenek. know that if you come here and you serve Radhesham, you've got service for the rest of your life. És hogy ha valaki eljön ide szolgálni Radheshamot, tudhassa, hogy az élete hátra lévő részére lesz szolgálata. And that's what these major temples are all about. És erről szóltak ezek a fő templomok. This is why people also donate to them. Ezért adományoznak They ott want az to emberek. secure the maintenance of the temple, the worship of Akarják biztosítani a templomnak a fenntartását és a murtik imádatát. And so Lord Caitanya came to his home, which was a complex of buildings. Az Úr Caitanya megérkezett Venkatabatta otthonába, ami több épületből állt. I don't know what they lived in, whether these are stone, or whether they're thatch, or whether there's a combination. Nem tudom, hogy ezek milyen épületek voltak, kőből voltak, vagy ilyen szalma kunyhók, vagy... Do the research, find out pretty easily, but I didn't. Hogyha valaki utána néz, biztos könnyen meg lehet találni az információt, de én So nem here's the néztem. etiquette. What happens when you invite someone for lunch? És akkor mi az etiket? Mi történik, amikor meghívsz valakit ebédelni? First thing is you wash the feet of your guests. Az első dolog, hogy megmosod a vendéged lábát. Now that goes for everybody. Ez mindenkire I vonatkozik. mean every guest. Minden vendégre. It can be for men, ladies, Brahmins, non-Brahmins, sannyasis, non-sannyasis. Férfiaknak, hölgyeknek, bráhmanáknak, nem bráhmanáknak, szannyásziknak, nem szannyásziknak. Sort of devotees and especially Westerners are a little squeamish. Squeamish. They're hesitant. A nyugati bakták általában ezzel olyan vonakodóak. Reluctant. Of both doing it and accepting it. Azzal is, hogy ezt csinálják, meg azzal is, hogy ezt elfogadják. But I mean, there's no such thing as accepting a guest, even in a good Indian household, without bathing their feet. De Indiában nem létezik olyan, hogy valaki fogad egy vendéget és nem mossa meg a lábát. It's just a sign of respect. Ez egyszerűen csak a tiszteletnek a jele. Aside from that, you're ensured that your guest doesn't mess up your house. És emellett biztosítod azt is, hogy a vendéged nem koszolja be a házad. But de aztán you drink the water. megiszod a vizet. Now that may vary as to who's coming for lunch. Ez változhat annak függvényében, hogy ki az, akit ebédre hívtál. But at least sprinkling is a minimum sign of respect. De a tisztelet minimum jele az, hogy valaki ezt a vizet a fejére spricceli. Sannyasi, spiritual master, supreme lord. De hogyha a szannyásziról, a lelki tanítómesterről, a legfelsőbb úrról van szó, so if it's Charanamrita, then you wash. akkor ez Charanamrita, és akkor ezt megisszuk. Pure devotee comes, doesn't have to be a sannyasi or spiritual master. Ha tiszta bakta jön, nem kell, hogy szannyászi legyen, vagy And all lelki the family tanítómester. members. És az összes So then they családtag. call all the kids, the ladies, the relatives, everyone. Hívnak mindenkit, a gyerekeket, a hölgyeket, a rokonokat, mindenkit. And then he offers lunch. És akkor ebéddel kínálják a Now vendéget. there's a film made about Ramanujacharya, Készült egy film which is Rámánujácsáryáról. in two parts. It's very instructive. Egy kétrészes film, ami nagyon tanulságos. It's in Sanskrit. They Szanszkritul speak van. Sanskrit. Szanszkritul beszélnek benne. So you can polish up on your Sanskrit listening it. Kicsit belejöhettek a szanszkritba, hogyha hallgatjátok. You will see India like you've never seen it before. És egy olyan Indiát láthatok, amilyet még sosem láttatok, Spotless. ami szeplőtlen tiszta.
It's amazing. This is one of those films that was done some time back. Ez az egyik film, ami egy jó ideje készült. And in it, you see this ritual of what they do, South Indian Brahmins do when they sit down and they eat. És ebben látható egy rítus, amit a dél-indiai bráhmanák csinálnak, amikor leülnek enni. You sprinkle water all around. Vizet spriccelnek körbe. They take part of the food and they first offer it to someone. Először az ételből kivesznek egy kicsit, és felajánlják valakinek. I can't remember, I asked Bhaktivedanta Purna Maharaj, she explained it to me. Nem emlékszem a részletekre, So Bhaktivedanta Purna Maharajot kérdeztem, és ő magyarázta. And then this thing that the host sits down with the guest. I mean, you don't do things like that. És aztán ilyen, hogy a vendéglátó leüljön a vendégekkel enni, ilyen nem létezik. They serve. Ők szolgálnak. And it's interesting in this movie, ladies were also serving. Serving? Ladies were serving. Serving. És érdekes ebben a filmben, hogy a hölgyek is szolgáltak. I'm just going to say something about the culture in Lord Chaitanya's time regarding women. És egy pár szót szeretnék mondani azzal kapcsolatban, hogy milyen kultúra volt az Úr Chaitanya idejében a nőkkel kapcsolatban. Because it is conspicuous by its absence in Caitanya Charitamrita. Mert igazából látványosan hiányzik ez a Chaitanya Charitamritában. Those ladies only get, they get mentioned in only two ways. Hölgyekről csak kétféleképpen esik említés. Either because they are that is the swarup, in other words that they're gopis. Azért, mert női svarupája van valakinek, vagyis gópik. Or a few women are mentioned who have very intimate relevance to Lord Chaitanya's lila. Vagy egy pár hölgy kerül említésre, aki nagyon bensőséges szempontból fontos az Úr Chaitanya kezdeményezéseiben. Other than that, this is a book. This is, it's just all about men. De azon kívül ez a könyv végig férfiakról szól. That should not be misunderstood. Ezt nem szabad félreérteni. In that the culture it's a different culture. Ez egy másfajta kultúra In volt. other words, men and women are not playing equal roles like they're struggling to do so today. Vagyis a férfiak és a nők nem játszottak egyenlő szerepet, mint amiért küzdenek ma. They accepted they had different complementary roles. Elfogadták, hogy más kiegészítő szerepeik voltak. But women were really revered. De a nőket nagyon tisztelték. There are scriptural statements. Vannak a Szentírásban kijelentések. Not in the Bhagavatam, but elsewhere. Nem a Bhagavatamban, de más helyeken. Where it says that the mother is more important than the guru. Ahol azt olvashatjuk, hogy az anya fontosabb, mint a guru. In one sense. Bizonyos értelemben. Sandipani Muni talks about the parents being the first gurus. Sandipani Muni beszél arról, hogy a szülők az első guruk. So that we should not misunderstand. Ezt ne értsük félre itt. We read in terms of Caitanya Mahaprabhu's pastimes, the ladies were cooking. Olvassunk róla, hogy Chaitanya Mahaprabhu kezdeményezéseiben a hölgyek főztek. Interestingly, they were serving Lord Chaitanya as well. Érdekes, hogy szolgálták is az Úr So there are Chaitanyát. certain times when the ladies were also serving. Tehát voltak olyan alkalmak, amikor hölgyek szolgáltak. Caitanya Mahaprabhu very much he had very close relationships with obviously ladies in his grihastha ashram. Volt Chaitanya Mahaprabhunak közeli kapcsolata olyan hölgyekkel, akik a grihastha ashramba tartoztak. His wives, his mother, the Srivas Thakur's wife and his whole family members. A feleségeivel, az édesanyjával, Srivas Thakur családtagjaival. Very high level of respect and a real mood of giving shelter and protection. És látjuk ebben, hogy milyen nagy mértékű tiszteletet ajánlott nekik az Úr Chaitanya, és mennyire az volt a hangulata, hogy
védelmezze őket és menedéket adjon. So the culture, and especially now if we're in South India, the culture of giving protection to women it was a religious principle. És főleg Dél-Indiában ez a kultúra, hogy a nőket védelmezni kell, egy igazi vallási elv volt. It is a dharma. Ez a dharma volt. And this is how, for instance, boys are raised. És a fiúkat így nevelték. From the time that they're gurukul. This is what they learn in school. Egész kiskoruktól fogva ezt tanulták az iskolában. They don't learn that in school now. Manapság nem tanítják ezt az iskolában. Not that to give respect, but how to give respect also. Nem csak, hogy tisztelni kell, hanem azt is, hogy kell tisztelni. How to give respect to all members of the weaker sex, quote unquote. Hogy hogyan kell tiszteletet ajánlani az idézőjelben a gyengébbik nemnek. And Caitanya Mahaprabhu was very much, even as a sannyasi, very much a follower of this principle. És Caitanya Mahaprabhu még szanyásziként is nagyon nagy mértékben követte ezt az elvet. So that's just a side mention. Ezt csak így mellékesen említem. And I'm mentioning this because Lord Chaitanya's sannyasi is moving into someone's house. És ezt azért említem, mert az Úr Chaitanya, mint egy szanyászi, most itt beköltözik valakinek a házába. Now, I'd mentioned this before. He's not living in the same house that ladies are living in. És ezt már említettem, hogy persze nem egy olyan házban lakik, ahol hölgyek is laknak. They had multiple buildings. Több épületük volt. And as I mentioned, the men didn't live at the same place where the women lived either. És amúgy a férfiak se laktak sosem ugyanabban a házban, ahol a nők. So Lord Chaitanya has some separate guest facility. És akkor az Úr Chaitanyának volt egy vendégszobája. And then after lunch, Venkatabhata tells Caitanya Mahaprabhu, please be merciful and stay for 4 months. És akkor ebéd után Venkatabhata mondta a Caitanya Mahaprabhunak, hogy kérlek, legyél kegyes, és maradj itt 4 hónapig. Okay, now you may invite some guests to your home. You think twice before inviting them for 4 months. Lehet, hogy meghívunk vendégeket az otthonunkba, de azért úgy óvakodunk attól, hogy 4 hónapra hívjuk őket. So Venkatabhata was a pure devotee. Venkatabhata egy tiszta bakta volt. Pure devotee of Lakshmi Narayan. Lakshmi Narayan tiszta So baktája. he could understand, this is not just a sannyasi, he's not just a Vaishnava. Ő értette, hogy ez nem csak egy szanyászi, nem csak egy Vaishnava. Who he was, that may not be completely clear. Lehet, hogy nem volt teljesen világos a számára, hogy ki volt. This is a once in a lifetime opportunity. De azt gondolta, hogy ilyen lehetőség az életben egyszer adódik. I'm just trying to remember, I was just talking to somebody. Valakivel beszélgettem. And we were talking about that. Yes, we have to recognize that sometimes things are once in a lifetime opportunity. És arról beszéltünk, hogy igen, fel kell ismerni, amikor adódik egy olyan lehetőség, ami az életben egyszer adódik. When Srila Prabhupada was with us, we didn't really quite understand that there was going to be a time when Prabhupada wasn't going to be there. Amikor Srila Prabhupada velünk volt, akkor nem igazán értettük, hogy lesz majd egy olyan idő, amikor nem lesz velünk Srila Prabhupada. Now here is a time 45 years later. Most itt vagyunk 45 évvel később. 45 years have gone by without Srila Prabhupada's physical presence. Eltelt 45 év Srila Prabhupada személyes jelenléte nélkül. So had we thought a little differently, we would have taken more advantage of Srila Prabhupada's presence. Hogyha másképp gondolkodtunk volna, akkor másképp használtuk volna, vagy éltünk volna Srila Prabhupada jelenlétének az előnyeivel. And recognize a golden opportunity when it shows itself. És fel kell ismerni egy arany lehetőséget, amikor az megjelenik. So here was Venkatabhata, he recognized, here's somebody very special. I got to keep him here as long as I can. Itt volt Venkatabhata, és felismerte, hogy na most ez egy nagyon különleges lehetőség, itt van ez a különleges személy, és valahogy itt kell tartanom, ameddig csak lehet. And so his argument is, he says, please deliver me. Tehát az ő érve az volt, hogy kérlek, ments meg engem, So szabadíts fel engem. either this is just out of politeness.
Ezt vagy udvariasságból mondta, or he actually has that realization that this person can deliver me, he can save me. vagy volt ez a megvalósítás, hogy ez a személy meg tud engem menteni. And what does he say? He says, speak to me about Krishna. És mit mond? Azt mondja, hogy beszélj nekem Krishnáról. So he's not asking to hear about Lord Narayan. Nem azt mondja, hogy beszélj nekem az Úr If I Nárájánról. tell him to speak about Lord Narayan, that's not such a strong argument to keep him here. Ha azt mondom neki, hogy az Úr Nárájánról beszéljen nekem, az nem egy elég erős érv ahhoz, hogy itt maradjon. He's a Krishna bhakta. Ő egy Krishna bakta. So I'll tell him, speak to me about Krishna. Úgyhogy azt mondom neki, hogy beszélj nekem Krishnáról. That was music to Caitanya Mahaprabhu's ears. És ezt Caitanya Mahaprabhu fülei nagyon szerették Lord hallani. Chaitanya's daily program. Tehát mi volt Caitanya Mahaprabhu napi programja? Bathe in the Kaveri. Megfürdött a Kavériben. Not necessarily that every bath is there. Nem feltétlen minden fürdőjét ott végezte. No, not that every daily bath is in the river. Nem feltétlen minden nap fürdött a Kavériban. He may have bathed elsewhere, may have bathed from well as well. Lehet, hogy máshol is fürdött, kútból. But because it's a holy river, therefore you bathe in the holy river at least once a day. De mivel ez egy szent folyó, ezért ilyenkor az ember legalább naponta egyszer megfürdik ebben a szent folyóban. And as far as I know, it's very shallow. Shallow? Shallow. Úgy tudom, hogy nagyon sekély, You just like walk through it. hogy át lehet menni rajta. Anybody been there? Volt valaki ott már? You? Is it shallow? The water, it's not deep, the water. Anyway, for you, everything is deep. Neked minden mély. Caitanya Mahaprabhu would bathe in the Kaveri. Caitanya Mahaprabhu megfürdött a Kávériben, And then he would visit the temple. és aztán meglátogatta a So templomot. every day he would come and visit Rangaji. Jött minden nap, és meglátogatta Rangajit. Huge, big, he's big. Hatalmas murti. And I think you have to see him through 3 doors, right? És 3 ajtón keresztül tudsz róla darsant venni. So he's, well, not big doors like this, but he's so wide that there are 3 doors for darshan. Olyan hosszú, ahogy így fekszik, hogy 3 ajtón keresztül van a darsan. There's 200 feet of stone going straight up. 200 lábnyi kő megy felfelé. So they don't make big arches. Nem ilyen széles ajtók vannak. So the doors are smaller, so to get darshan, then you see from feet to head. Kis nyílások vannak, és akkor úgy lehet látni a lábaitól a fejéig. It's very, very big. Nagyon nagy. Mahavishnu. Mahavishnu. How Caitanya Mahaprabhu saw him, that's something else. Hogy Caitanya Mahaprabhu hogy látta őt, az egy másik kérdés. Krishna also played this pastime. Krishna is eljátszotta ezt a kezdelést. Manifesting form. Megnyilvánította ezt a But formát. the interesting thing is that Rangaji has 2 arms. De ami érdekes, hogy Rangajinak 2 karja van. So he's not 4 armed. Nem 4 karú forma. And then Lord Chaitanya would dance in ecstasy. He would have kirtan. És akkor az Úr Chaitanya extázisban táncolt, kirtanozott. Did he have musicians with him? We Nem don't voltak know. vele zenészek. And then he would have lunch at a different Brahmin's home. És akkor különböző bráhmanáknak az otthonaiban ebédelt. Okay, I'm living at your house, but I'm not going to eat every day at your house. Jó, a te házadban lakom, de nem fogok minden nap itt ebédelni. Lord Chaitanya wants to preach. Az Úr Chaitanya akar prédikálni. So if you want to preach, convert the Brahmins. Hogyha prédikálni akarsz, akkor térítsd meg a bráhmanákat. So Caitanya Mahaprabhu would have lunch at their homes. És akkor Caitanya Mahaprabhu az otthonaikban ebédelt. Which means that Lord Chaitanya must have eaten South Indian cooking. Ami azt jelenti, hogy dél-indiai főztöt evett. Or there was some of his Bengali associates were telling the ladies what Lord Chaitanya liked to eat. Vagy néhány bengáli társa elmondta a hölgyeknek, hogy az Úr Chaitanya mit szeretett enni. And how to cook it. És hogy ezt hogy kell megfőzni. So there was like a whole, I mean, all of these, that's the one thing about Indian or the women's culture in ancient India. Ez az egyik dolog a női kultúrával kapcsolatban az ősi Indiában.
every woman knew how to cook. Minden nő tudta, hogy hogy kell főzni. They didn't know how to build computers, but they knew how to cook. Nem tudták, hogy hogy kell számítógépet összerakni, de tudták, hogy hogy kell főzni. So here are all these ladies. You can just imagine that when Lord Chaitanya's going to such and such Brahman's home, and it's already determined a week in advance. És akkor ugye képzelhetitek, amikor ugye egy hétre előre meg volt határozva, hogy az Úr Chaitanya kinek az otthonába fog enni. So then the house lady, she invites all of her relatives. Akkor a házban lakó hölgy meghívta a rokonait. And she's got a lot of relatives. És sok rokonuk volt. So they're all there, and all of those ladies are cooking and making all kinds of preparations in advance. Ők mind ott vannak, és akkor különböző ételeket készítenek már előre. So that means Lord Chaitanya is having a feast everywhere he goes. Ami azt jelenti, hogy az Úr Chaitanya lakomát kapott mindenhol, ahova ment. Not a problem for him. Ami számára nem volt probléma. Problem for us, but nekünk not a ez egy problem probléma. for him. Neki nem volt probléma. And yeah, I'm interested. What did he eat? És engem ez izgat, hogy mit evett Just vajon. here, Kaviraj Goswami doesn't say. Mert Kaviraj Goswami nem mondja. In Puri, the Bengali devotees brought the Bengali cooking. Puriba a bengáli bakták elhozták a bengáli főzést. Did the Bengali people accompanying Chaitanya Mahaprabhu, did they teach the ladies Bengali cooking? Voltak-e itt bengáli bakták, akik megtanították a hölgyeknek a bengáli főzést? Or at least some preparation? Vagy legalább néhány ételt? Lau, spinach, shak, and so on. Mint a lau, vagy a spenót, a sak, stb. South India, I've never eaten South Indian when they serve you shak. Nem ettem még olyan dél-indiai menüt, amiben sak lett volna. How offensive. Micsoda sértés. No shak. Nincs sak. And it's not a problem because it grows everywhere. És nem egy probléma, mert sak mindenhol nő. So they would have been able to get it, and it's really easy to prepare. Úgyhogy tudtak volna gyűjteni, és nagyon könnyű elkészíteni. So I'm sort of mentioning this in connection to the ladies' culture because there's a lot going on in the background somewhere else. És csak azért említem így a hölgyekkel kapcsolatban, mert annyi minden történik a háttérben máshol. The cleansing of the house, the decoration, then they would do all kinds of A decorations. ház tisztítása és feldíszítése, making garlands. virágfüzérkészítés. And then, of course, when Lord Chaitanya's come, then ulu, ulu, ulu. És amikor jött az Úr Chaitanya, akkor ment ez az ulu, ulu, ulu. Ladies would be doing that. Amit a hölgyek csináltak. These fantastic feasts. És volt fantasztikus lakoma. And what else did they prepare for Lord Chaitanya? És mit készítettek még az Úr Chaitanyának? Did they sew cloth or did they acquire cloth? Did they go shopping? Vartak, vagy elmentek vásárolni, anyagot venni? So if they were aristocratic Brahmins, they weren't about to start weaving. Hogyha arisztokratikus bráhmanák voltak, akkor nem kezdtek el But szőni. then they would go shopping. Oh no, we have to buy him some nice De cloth. akkor lehet, hogy elmentek vásárolni, hogy ó, kell neki vennünk szép ruhát. So buy cloth, dye it, do so many Vesznek things. ruhát, befestik. So they're not mentioned, but there's a whole other Chaitanya Charitamrita going on here with the ladies. Tehát mindezek a dolgok nincsenek említve, de egy egész másik Chaitanya Charitamrita is történik itt a hölgyek között. And obviously, whatever Lord Chaitanya told their husbands, És nyilvánvalóan, amit az Úr Chaitanya a férjüknek mondott, when Lord Chaitanya left, amikor az Úr Chaitanya elment, what did he say? akkor kérdezték, hogy na mit mondott? Tell me, I want to know more. Mondd meg, akarok I wanna tudni know more. többet, And akarok then what tudni did he többet. say? És aztán And then még what mit mondott? Aside from the fact that they would also eavesdrop. Amellett, hogy ők is hallgatóztak. So there's also record of that, where the ladies are watching or the ladies are hearing. Erről is van feljegyzés, amikor a hölgyek figyelték, vagy hallgatták. And so it's the same thing. They come, there's the foot bathing, everyone drinks the foot Hát ez water, történik, mindig megjön, akkor megmossák a lábát, mindenki megissza a vizet, offering sweet words, kedves szavakkal szólnak hozzá, place to sit. ajánlanak neki ülőhelyet. Lord Chaitanya would offer his obeisances to the house deity, Az Úr Chaitanya hódolatát ajánlja az otthoni murtinak, perhaps, and these were generally Lakshmi Narayan deities, ezek általában Lakshmi Nárayana murtik voltak, Sitaram Lakshman, Sitaram Lakshman, and they were also worshippers of Ram. ők rámbakták is voltak.
And then discussion. És aztán beszélgettek. Srila Prabhupada was really isolated himself when it came to lunch. Srila Prabhupada nagyon elszigetelte magát, amikor ebédelt. Lord Caitanya, when you read Caitanya Charitamrita, it was very much a social event. Hogyha Caitanya Charitamritát olvassuk, akkor látjuk, hogy az Úr Caitanya esetében ez egy társadalmi esemény volt. Lord Caitanya is joking with his associates, they're talking about Krishna, and specifically he's glorifying what he's eating. Tréfált a társaival, beszélt Krishnáról, és dicsőítette sokszor azt, amit evett. So this is a real feature of Caitanya Mahaprabhu's lunch, is he likes to talk about what he's eating. Caitanya Mahaprabhu ebédeinek ez egy sajátos jellemzője, hogy nagyon szeretett beszélni arról, amit evett. Now that works for the householder if the cooking is good. És ez akkor jó a családosnak, hogyha jót főztek. If the cooking's not good, then ha nem finom az étel, akkor then he wouldn't say anything. Akkor nem mondott semmit. But if he doesn't say anything, then that's saying a lot. De ha nem mond semmit, azzal sokat mond. So rice was common. A rizs az nagyon általános volt. Bengali, South Indian, rice is the staple. Bengáliak, indiaiak, a rizs az egy alap. Different types of rice. Különféle rizseket ettek. All throughout India, different types of rice. India különböző részein annyiféle rizs van. But that was sort of the basic staple, and then all kinds of other things. De ez volt az alap, és akkor mellé került annyi minden más. Okay, so much for Lord Chaitanya's lunch. We've got to get to the devotees pretty soon. Ennyit az Úr Caitanya ebédjéről, el kell jutnunk a baktákig. But when Lord Caitanya came, de amikor az Úr Caitanya jött, did he fit through the doorway? Átférte az ajtónyíláson. So he's almost 2.5 meters tall. Majdnem 2,5 méter magas. Now, generally, nowadays we make doorways 210, 220. Általában manapság az ajtónyílások az 2 méter 10 centi, 2 méter 20 centi. And we're a tall population. És mi egy magas népesség vagyunk. Or at least what's left of us after 2 world wars. Legalábbis aki megmaradt 2 világháború után. And so he has to stoop to come in. Tehát neki le kellett hajolni ahhoz, hogy bejöjjön. If you see the doorways in Puri, a lot of them you have to really, I have to stoop in order to get in. Hogyha látjátok Puriban, hogy mekkorák az ajtónyílások, nekem is le kell hajolnom. And again, the first thing they see is they see this beauty, this imposing form. They've never seen anything like that. És amikor meglátják őt, akkor látják ezt a gyönyörű, csodálatos formát, sose láttak még ilyet. And South Indians are more darker complexion. És a dél-indiaiaknak sötétebb a bőrszíne. Although Brahmins tend to be lighter complexion. Habár általában a brāhmanák világosabbak. But here's someone with a golden complexion. De itt van valaki, aki aranyszínű. So the first thing is it's just so impressive. Lord Chaitanya doesn't have to say anything, doesn't have to do anything. Just when he's walking, because he'd walk through town. Tehát az Úr Caitanyának nem kell mondania semmit, nem kell csinálnia semmit, már csak a megjelenése annyira lenyűgöző, és így ment át a városon. He's walking, he's going out of town to take bath in the river. Kimegy a városból, hogy megfürödjön a He folyóba. walks through the town. Keresztül megy a városon. Lord Chaitanya loved to hang out during his Navadvip days. Úr Caitanya nagyon szeretett kint lenni a Navadvipi időszakban. You know, that's what teenagers do. Okay, we're going out. Where are you going? Oh, we're just going to go walk around. Ezt csinálják a tínédzserek, hogy akkor menjünk. Hova mentek? Hát csak így jövünk, megyünk. Lord Chaitanya, that's what he would do. He just wander all around Navadvip. It was like his daily sport. Ezt csinálta Úr Caitanya is, ez volt a napi kedvtelése, hogy így jött-ment, sétált. Go with his friends, just walking in Navadvip. Bejárták Navadvipet. So Lord Chaitanya also now here, this is a real aristocratic city. És akkor itt is volt egy nagyon arisztokratikus város. So he's also walking from one place to another, and people are just so impressed. És az Úr Caitanya sétált az egyik oldalról a másikra, és az embereket lenyűgözte. He is the talk of the town. Az egész város róla beszélt.
So everyone knows he's there. Mindenki tudta, hogy ott van. Now this is not, a Tokyo or something like that. Ez nem egy olyan város, mint I'd be Tokió. interested to know what the population of Vṛddhakāśītól was 500 years ago. Érdekelne, hogy vajon mennyien laktak Raṅgasétrán 500 éve. Some thousands of people, but Pár ezer ember. because it wasn't a commercial base. This was just a place of pilgrimage. Mert ez nem volt egy kereskedelmi központ, hanem egy zarándokhely volt. And just by seeing Lord Caitanya, people just became happy. És az emberek csak attól, hogy megpillantották az Úr Caitanyát, boldoggá váltak. The fact that Lord Caitanya was here means that his fame spread. Kaviraj Goswami says that Lord Caitanya's fame spread all around. Kaviraj Goswami mondja, hogy az Úr Caitanya hírneve mindenhova elterjedt. People would come to take darshan of Rangaji, jöttek, hogy darshan kapjanak Rangajiről, but instead of Rangaji, everybody's talking about gouranga. De Rangaji helyett mindenki górangáról So beszélt. all the pilgrims start hearing about him, then they see him. És akkor az arándokok elkezdtek hallani róla, és látták őt. And when they go back, they tell their friends. És amikor visszamennek, akkor látják a barátjukat. So, and wherever they've gone back to, then those people say, oh, how long is he staying there for? És akkor az emberek kérdezték, hogy mennyi ideig lesz még ott. Well, he's there for the rainy season. Az esős évszak időtartama alatt. So somehow the impression on these people was so strong that even though it's the rainy season, not the time when they would be moving about, they would brave the rain. És olyan nagy hatása volt az Úr Caitanyának ezekre az emberekre, hogy annak ellenére, hogy esős évszak volt, esős időszak volt, még mindig elindultak, hogy lássák. So it's pouring rain, Szakad and az then eső. all these men, their wives, their children, they just pack up and they go. És a férfiak, a feleségeik, a gyerekeik összecsomagoltak és jöttek. And they get wet. És vizesek lettek. But they're willing to do that because someone made such a strong impression on them. De azért voltak hajlandóak erre, mert valaki olyan nagy hatással volt rájuk. All of a sudden, my atheistic uncle, he's just chanting Hare Krishna all day long and he won't stop. Hirtelen az ateista nagybátyám egész nap énekli a Hare Krishnát, és nem bírja What abba hagyni. happened to him? Mi történt vele? He saw this gouranga. Who's this gouranga? Látta ezt a górangát. Ki ez a góranga? So Indian people are curious people. Indiai emberek, kíváncsi emberek. So and it wasn't that there was internet, movies, television. So there's something new to see. Then here's an opportunity to see it. Nem volt internet, mozi, tévé. Most itt van valami látnivaló, akkor menjünk, nézzük meg. So okay, we have to walk. Then they walk. Oké, hát akkor gyalogolnunk kell, akkor gyalogolunk. Now Kaviraj Goswami says desha. Kaviraj Goswami azt mondja, hogy desha. Prabhupada says from other countries. Prabhupada azt mondja, hogy más országokból jött. I don't take that to mean outside of India. Nem gondolom, hogy ez azt jelenti, hogy Indián kívülről. In terms time-wise, that would prove to be difficult to actually go out and come back in the 4 months the Lord Caitanya is there. Időben ez nem reális, hogy más helyről jöjjenek, menjenek abban az időtartamban, amíg az Úr Caitanya ott volt. Lord Caitanya was achieving his purpose. De az Úr Caitanya elérte a célját. He came to make a base. Azért jött, hogy itt egy bázist alapítson. With the idea that, all right, I'm meeting people going village to village. Azzal az elképzeléssel, hogy jó, találkozom emberekkel, ahogy megyek faluról falura. And so this, let's see the map. And so this coast, this strip along, this is becoming Krishna conscious. És akkor itt a partnak ez a szakasza, vagy ez a sáv, ez Krishna tudatossá vált. Further up, we only get people on the west side of the road, the ocean's on the east side. Följebb csak az óceán az a keleti oldalon van. Now Lord Caitanya, rather than just being on the move, and I only have one day to impress people. És akkor tudja, hogy csak egy napon van arra, hogy hatással legyek az emberekre. Or overnight. Vagy egy éjszakát megszáll valahol. And you could say, well, Lord Caitanya can do whatever he wants. Persze mondhatjuk azt, hogy az Úr Caitanya azt csinál, amit akar. But he doesn't do whatever he wants. De nem azt csinál, amit akar. He leaves it up to you to do whatever you want. Rád bízza, hogy azt csinálja, amit akarsz. But he's trying to use his
opulences and his influence to bring about a change. De ő pedig próbálja használni a saját pompáját, vagy a hatását, hogy másokat megváltoztasson. Now he's in a real central area. Most pedig egy ilyen központi helyen van. East, west, north, south. Középen van, észak. Now let people come to me. Most jöjjenek hozzám az emberek. And when they come to me, then in the same thing that happens in Puri, I can give them more time. És amikor eljönnek hozzám, akkor ugyanúgy, ahogy Puriban itt is több időt tudok szánni rájuk. Lord Caitanya chanted. Az Úr Caitanya énekelt. Okay, but when he's going along the road, you only hear him chant a mantra a couple of times and he's gone. De amikor megy el melletted az úton, akkor csak egy párszor hallod, ahogy mondja a mantrát, és aztán már elhaladt. But now here, as long as you're there, you can hear him. Itt, ameddig ott vagy, addig tudod hallani. Just imagine, the residents of Vṛddhakāśītól, they knew. Gouranga, Caitanya Mahaprabhu, he was coming to taking darshan at this time. This is when he takes darshan. Rangak-sétrán tudták az ott élők, hogy mikor megy az Úr Caitanya megnézni a murtikat. He takes bath. Mikor fürdik. He takes darshan for midday arti. Megnézi a murtikat a déli áratikor. Then he goes to take lunch. Aztán elmegy ebédelni. So you want to see him, this is when you see him. Szóval, ha látni akarod, akkor ez az idő. And then there's other things going on. És más dolgok Lord is Caitanya történnek. is also speaking to them. Az Úr Caitanya beszél hozzájuk. He does talk to people about Krishna. Beszél hozzájuk Krisnáról. So what happens is everyone started chanting what he's chanting. És akkor mi történik? Mindenki elkezdi azt énekelni, amit ő énekel. What's he chanting? Mit énekel? Krishna, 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 Hare. Hare Krishna, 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 Hare. And they all chanted, and they all became devotees of Krishna. És ők mind Krishna baktáivá váltak. And people were just astonished. És az emberek így le voltak They were nyűgözve. astonished what was happening to themselves. Lenyűgözte őket, hogy mi történik velük. They were astonished by Caitanya Mahaprabhu. Lenyűgözte őket Caitanya Mahaprabhu. They were astonished that all of a sudden this place of Śrī Vaishnavism was becoming converted. És lenyűgözte őket, hogy itt a Śrī Vaishnavizmus központja így megtérítésre Now kerül. I don't know whether that was a problem, whether there were any political consequences of that. Nem tudom, hogy ez okozott-e problémát, volt-e ennek Religious politikai political következménye, consequences. valláspolitikai No, that's következménye. here is, you know, it's like go preach in Mecca. I mean, go preach Krishna consciousness in Mecca. Próbálj elmenni Krisna-töltőt prédikálni Mekkában, And see how long you last. és nézd, hogy meddig tart. So, of course, this isn't another religion, this is Vaishnavism. Persze ez nem egy másik vallás, itt is Vaishnavizmus volt. But they've got their ways. This is Śrī Vaishnavism. This is one of the capitals of our sampradaya. De megvoltak az ő tevékenységeik, és ez az ő szampradájuknak, a Śrī Vaishnavizmusnak a központja volt. And here's this person, and he's converting everybody. És itt van valaki, aki mindenkit He's megtérít. converting our head pujari. Megtéríti a fő pudzsárit. So, were there any people who were thinking maybe it's time that he actually moves on? Voltak-e olyanok, akik azt gondoltak, hogy hát lehet, hogy itt az ideje, hogy tovább haladjon? Was anybody praying for the rains to stop and so the Chaturmasya would be over? Imádkozott-e valaki azért, hogy megálljon az eső és véget érjen a We don't Chaturmasya? hear about that. Erről nem hallunk. I've not read anything to that Nem olvastam effect. semmit erről. But it's interesting that, you know, you have someone here who's converting everyone in a religious center. De érdekes, hogy van itt valaki, aki egy vallási központban mindenkit megtérít. All of a sudden, your God isn't the supreme. Hirtelen az Istened már nem a legfelsőbb. My God is supreme. Az én Istenem a legfelsőbb. And he's not bringing any books with him. És nem hoz magával Doesn't have any könyveket, deities with him. nincsenek vele murtik,
There's just him. Csak ő maga van. And he's got a few associates. És néhány társa. So just on the basis of his credibility, de csak az ő hitelessége alapján, what he looks like, azon az alapon, hogy néz ki, his influence, hogy milyen hatással van másokra, his teachings, a tanításaimik, and his chanting. és az éneklésemi. I'll just say something about this influence. Hogy ez adja a hitelességét. Egy pár szót hadd mondjak a hatásáról. If you watch or you listen to Prabhupada's disciples speaking about Srila Prabhupada, hogyha hallgatjátok, amikor Prabhupád tanítványok Srila Prabhupádról beszélnek, or you watch some of the videos like Following Srila Prabhupada, vagy ha nézel videókat, mint például ez a Following Srila Prabhupada sorozat, devotees will, I don't know about everybody, but almost everybody will have stories about Prabhupada's influence. Szinte minden baktának van egy pár szava azzal kapcsolatban, hogy milyen hatása volt rá Prabhupád. And this is not what Prabhupada was saying or doing, és most itt nem arról van szó, hogy mit mondott, vagy mit csinált Prabhupád, but Prabhupada's bearing, hanem Prabhupád megjelenéséről. which really shocked some people how actually small Srila Prabhupada was physically. Sokakat megdöbbentett, hogy Prabhupád milyen kicsi volt fizikailag. Because he had such a big influence. Mert olyan nagy hatása volt. And that sort of came across as a sort of feeling. It was like a real presence. És ez egy ilyen érzést keltett, hogy nagyon erős volt a jelenléte. Use the word energy. Használjuk ezt a kifejezést, hogy energia. Then devotees saw Prabhupada's aura. És bakták látták Prabhupádnak az auráját. Sometimes they saw Srila Prabhupada glow, being golden. Volt, hogy látták, hogy Prabhupád így ilyen aranyszínben ragyogott. And then on rare occasions, Prabhupada really manifests certain other potencies. És ritka alkalmakkor Prabhupád nyilvánított más potenciákat. Bhaktivinoda Thakur, he talks about that the bhakti in the heart of the devotee, it expands its influence. Bhaktivinoda Thakur beszél arról, hogy a bakta szívében lévő bhakti így kiterjeszti a hatását. So we all have a presence to a certain degree. Mindannyiunknak van egy valamilyen erejű jelenléte. It manifests some of our material opulences. Ami megnyilvánul az anyagi jellemzőinkben. But here, in terms of spiritual attainment, de itt a lelki eredmények látszottak. And especially when there's prema in the heart. És főleg amikor valakinek préma van a szívében. That has an extraordinary influence on others. Annak rendkívüli hatása van másokra. Okay. When Lord Caitanya, we are not going to finish today. Ma nem fogunk ennek a végére érni. What's new? Ez nem hír. Nem újdonság. We are going to talk about the Bhagavad-gītā brāhmaṇa. A Bhagavad-gītā brāhmaṇáról fogunk beszélni. Caitanya Mahaprabhu came and went to the temple. Caitanya Mahaprabhu jött a templomba. A lot of stories going on. Nagyon sok történet kapcsolódik They're ehhez. not all written. Ami nincs leírva. Were there lepers outside the temple? Voltak leprások a templomon kívül? There were certainly poor people outside. Biztos, hogy voltak szegény emberek. Were any of these poor people blessed? Megáldotta ezeket a szegény embereket? There was one Brahmin. Volt egy brāhmana. Most likely he was inside the temple. Aki valószínűleg a templomon belül volt. Although the picture in Caitanya Charitamrita has him outside. Habár a Caitanya Charitamritában szereplő képen kívül van. If he's a Brahmin, he wouldn't have had any problem being inside. Ha brāhmana volt, akkor nem volt ok, hogy miért ne lehetne bent. But in any case, inside-outside is a detail. De ez egy részlet, hogy kint volt vagy bent. So there was a Brahmin who would come to the temple daily. Volt egy brāhmana, aki minden nap eljött a templomba. That's why I say inside, because obviously if he came to the temple, he took darshan.
Azért mondom, hogy bent, mert nyilvánvalóan, hogyha a templomba jött, akkor megnézte a He multikat. wasn't like, in Puri, banned from going in the temple. Nem úgy volt, mint Puriban, hogy akkor meg van tiltva, hogy belépjen a templomba. He was illiterate. Írástudatlan volt. Which is interesting that someone can be a Brahmin and he's illiterate. Ami érdekes, hogy lehet valaki úgy brāhmana, hogy írástudatlan. But there are different grades of brahmanas. De a brāhmanáknak is vannak különböző típusai. Brahmins are of different learning. Vannak különböző tanultságú brāhmanák, of different quality. Más tulajdonságokkal rendelkező brāhmanák. And in this time, the influence of birth is becoming very dominant. És ebben az időben a születés, hogy valaki milyen származású, ez egy nagyon fontos szerepet kapott. Unfortunately, guna karma no longer plays such an important role, but birth is determining whether someone's a Brahmin or not. Sajnos már nem a guna karma határozta meg, hogy valaki milyen varnába tartozik, hanem a születése. So Brahmins are meant to be learned. You can't be very learned if you can't read. A brāhmanáknak tanultaknak kell lennie, és nem lehet valaki tanult, hogyha nem tud olvasni. But this is not an ordinary Brahmin. De ez nem egy közönséges brāhmana volt. Who is he? Ki volt ő? We don't. In other words, who is he in terms of a spiritual identity or another life? We don't know. Tehát itt a lelki identitásával kapcsolatban, vagy egy másik életével kapcsolatban nincs tudomásunk. He's not mentioned in gouranga.audio. Nem említi a gouranga.audio. For that matter, neither is Venkatabhata. És Venkatabattát sem. But in other words, he's not necessarily gouranga.audio. He's not necessarily part of Gaur's inner circle. Vagyis nem feltétlen találkozik az Úr Caitanya belső köréhez. But he used to recite the Bhagavad-gītā every day. De minden egyes nap elrecitálta a Bhagavad-gītát. Well, I don't know what he was doing, because he didn't know Sanskrit. Mert nem tudott szanszkritul. He must have known certain shlokas. Biztos, hogy ismert bizonyos verseket. He may have been illiterate in that he can't read everything, but he must have been able to recognize some things. Valószínűleg írástudatlan volt abban az értelemben, hogy nem tudott mindent elolvasni, de felismert bizonyos dolgokat. Did he have a book? Volt vajon egy könyve? Anyway, if he did, it wasn't with pages like this. Ha igen, akkor nem ilyen lapozható könyv volt. Certainly it wasn't a computer. És biztos, hogy nem egy számítógép volt. So leaf book, was he taking a leaf book with the Bhagavad-gītā shlokas? Hogy vajon ilyen levelekből készült Bhagavad-gītát lapozott ott? Somehow he was reciting the Bhagavad-gītā. De valahogy recitálta a Bhagavad-gītát. Or at least trying to do that. Legalábbis próbálta. But he didn't get the shlokas right. His Sanskrit wasn't good. De nem jól tudta a slókákat mondani, nem helyesen mondta a szanszkritot. So people would joke. És akkor az emberek vicceltek vele. It's just like, I think Indian people sort of gave up on trying to correct our Sanskrit. Azt hiszem, hogy az indiak már feladták, hogy kijavítsák a szanszkritunkat. It's not Jai, it's Jay. Nem Jai, Jay. And so many other things that we say. És annyi minden más, amit mondunk. Who cares about this line here and line there, slashes? Kit érdekel, hogy vannak vonalak és mellékjelek a betűkön? So, sort of the advantage of the English language. Az angol nyelv előnye. But while he was doing that, he was experiencing ecstasy. De miközben ezt tette, extázis tapasztalt. His hairs would stand on end, tears in the eyes. Megborzongott, könnyek folytak a szeméből. Body would tremble. A teste remegett. And perspiration would come on his body. És izzadt. Now who would joke when you see that? Verejtékezett, és hát ki tréfálkozna ilyennek a láttán? Obviously someone who's not very learned in spiritual science themselves, they can't recognize it. Egy olyan személy, aki nem igazából tanult a lelki tudományt illetően, mert nem ismerte fel őt. I'll just digress for 1 minute. Egy pillanatra itt elkanyarodok.
since we just started getting on the road. Most kezdtünk el elindulni. This morning I was listening to Srila Prabhupada. Ma reggel hallgattam Srila Prabhupádot. And Prabhupada was talking about Maharaj Rishabdev. És Prabhupád Maharaj Rishabadevről beszélt. And you know, at a certain point, Maharaj Rishabdev, he gave up the kingdom, his clothes, his everything, and he just lived like an avadhuta. És ugye Rishabadev Maharaj egy ponton feladta a királyságát, a ruháit, és úgy élt, mint egy avadúta. Now, I knew a person who lived like this. Ismertem valakit, aki így élt. Many years. Sok-sok évig. I don't know, decades. Évtizedig. Govinda Maharaj and I know him because he lived around the corner from the house in Vrindavan. Govinda Maharajjal ismertük őt, mert a Vrindavani házunk közelében volt. Most of the time he was naked. Általában meztelen volt. He didn't speak. Nem beszélt. Sometimes, you know, they would dress him when he had to come to lunch at some sadhu's event, then they put a gamsha on him. Néha felöltöztették, amikor a száduknak rendezett eseményre eljött praszádamat tisztelni, akkor a száduk gamsát adtak rá. Sometimes he was clean, sometimes he was not. Néha tiszta volt, néha nem. Sleep on the ground. A földön aludt. Without a covering. Mindenféle takaró nélkül. And he would mumble and just incomprehensible things. És ilyen érthetetlen dolgokat így motyorászott. Sometimes he would say shlokas. Volt, hogy slókákat mondott. He lived. Sometimes he came in and inside our bagicsa. Néha bejött, és ott a bagicsánkban volt. But volt. the devotees would have seen him when they do parikrama because he was actually out there on the main road just before the Krishna Balaram tree. De a bakták látták őt sokan, amikor mentek parikrámra, mert ott volt a Krishna Balaram fa előtt. And a főúton. I couldn't tell. És én nem tudtam megállapítani. So is he really just somebody? The locals treated him with respect. A helyiek tisztelettel bántak vele. India is very accommodating like that. You know, even if you're not that I'm referring to him, but even if you're a madman, then they just, as long as you don't hurt anybody, then you know, do your thing, do whatever you want to do. India ilyen szempontból mindennek teret ad. Most nem róla beszélek, de még hogyha valaki egy őrült is, és csak csinálja ugye maga dolgát, ameddig nem bánt másokat, addig hagyják. But when Prabhupada was talking today, I was thinking about him. He passed away. De amikor Prabhupádot hallgattam, akkor rágondoltam, már elhagyta a testét. I remember one day we were doing parikrama and I was asking Maharaj, where is he? Egyik nap mentünk parikramára, és akkor kérdeztem Govinda Maharajot, hogy hol van. He passed away. They did a funeral for him. Mondta, hogy ceremony for him. Eltávozott, és So, elbúcsúztatták. who was he? Ki volt ő? I don't know, but whoever he was, he lived and died in Vrindavan. Nem tudom, de bárki is volt, Vrindavanban élt, és ott he halt was meg. in the dust of Vrindavan. Vrindavan porában volt. He was. Anyway, it's hard to recognize. Rupa Goswami says this verse. What is the verse about recognizing pure devotee? Vaishnavera kriya mudra vigyana buddha. So it's very difficult to recognize the symptom of a Vaishnava. Rupa Goswami mondja, hogy nagyon nehéz felismerni egy Vaishnava jellemzőit. So some people would criticize. Voltak, akik kritizáltak. They would joke about him. Tréfáltak vele. What he's reading the Bhagavad-gītā and he's just sitting there. He doesn't know anything about the Gita. Olvassa a Bhagavad-gītát, de hát nem tudja, hogy mi van. So, okay, this isn't happening by accident. De ez nem véletlenül történt. And it's not being included in Caitanya Charitamrita by accident. És nem véletlenül került be ez a leírás a Caitanya Charitamritába. Lord Caitanya is emphasizing Bhagavad-gītā. Az Úr Caitanya hangsúlyozza a Bhagavad-gītát. So there's two books we read about in Caitanya Charitamrita, Bhagavad-gītā and Srimad Bhagavatam. Két könyvről olvassunk a Caitanya Charitamritában, a Bhagavad-gītáról és a Srimad Bhagavatamról. Later,
Lord Caitanya is going to bring Brahma Samhita with him. Később majd Caitanya Mahaprabhu magához veszi a Brahma And Krishna Samhitát, és a but Krishna Karnamritát. here point is being made about Bhagavad-gītā. De itt a Bhagavad-gītát hangsúlyozza. And about how to read the Bhagavad-gītā. És azt, hogy hogyan kell And olvasni a who is Bhagavad-gītát. eligible. És ki az, aki alkalmas. Now note, this Brahmin isn't the only one who can't pronounce the shlokas of Bhagavad-gītā. És akkor jegyezzétek meg, hogy nem ez az egyetlen brāhmana, aki nem tudja kiejteni a Bhagavad-gītā There are verseit. few people in this room who can't pronounce the verses of the Bhagavad-gītā. Itt a templomszobában is vannak olyanok, akik nem tudják helyesen ejteni a In fact, they're Bhagavad-gītā not verseit. necessarily very erudite in terms of their learning, Vagy olyanok, akik nem feltétlen nagyon tanultak, but we have in our Krishna consciousness movement internationally very sincere people who are doing their best to understand Bhagavad-gītā. de nemzetközileg a Krisna-töltős mozgalomban vannak sokan olyan bakták, akik nagyon őszintén szeretnék megérteni a Bhagavad-gītát, Because this is what their spiritual master and this is what Srila Prabhupada wanted them to do. mert a lelki tanítómesterük és Srila Prabhupád azt akarta, hogy ezt tegyék. This is the same thing that's happening here. Ez történik itt is. So is Caitanya Mahaprabhu giving a preview of what's to come in the future in his mission? Tehát itt Caitanya Mahaprabhu esetleg egy ilyen bepillantást enged abba, hogy mi fog később történni a missziójába? About who are going to be the real devotees who understand Bhagavad-gītā. Hogy kik lesznek igazából azok a bakták, akik tényleg megértik a Bhagavad-gītát? The great Sanskrit scholar brāhmaṇas, A nagy szanszkrit tudós brāhmanák, or those people who actually follow his order and follow the disciplic succession. vagy azok az emberek, akik követik az ő parancsát és követik a tanítványi láncolatot. So, and this is of course something that Srila Prabhupada fought tooth and nail during the time that he was with us, that people were making fun of his followers. És persze Srila Prabhupád foggal körömmel küzdött, amikor az emberek csúfolták az ő követőit. Here's a Brahmin, so he knows how to behave himself. Itt van egy brāhmana, és persze ő tudta, hogy kell viselkedni. Srila Prabhupada's followers didn't necessarily know how to behave like Brahmins. Srila Prabhupád követői nem feltétlen tudták, hogy kell brāhmanaként viselkedni. I don't mean just his disciples, I mean successive generations. És most nem a tanítványaira gondolok, hanem a következő generációkra. It's still a struggle for us to even understand what it means to be a Brahmin. Nekünk még egy küzdelem az is, hogy megértsük, hogy mit jelent brāhmanának lenni. Both conduct ourselves and live in the way that Brahmins do. És úgy viselkedni és úgy élni, ahogy brāhmanák élnek. But Lord Caitanya is making the point, but that's not the main issue. De az Úr Caitanya azt hangsúlyozza, hogy nem ez a fő dolog. This is Kali Yuga. Kali Yuga van. And although we want to establish Brahminical culture, és ha bár szeretnénk megalapozni a brahminikus we want to kultúrát, establish Brahminical conduct, és a brahminikus viselkedésmódot, but this is the people who understand the Bhagavad-gītā. de ezek azok a személyek, akik értik a And this is Bhagavad-gītát. what really Srila Prabhupada pressed and pressed and pressed. És ezt hangsúlyozta Prabhupád újra és újra. So, Lord Chaitanya's walking into the temple and he walks by this person and Lord Caitanya notices if someone's exhibiting ecstatic symptoms. Tehát az Úr Caitanya ugye megy be a templomba, és akkor elmegy itt valaki mellett, és persze az Úr Caitanya észreveszi, amikor valaki extatikus szimptomákat nyilvánít. Probably didn't stop on the way in. Valószínűleg nem állt meg mellette, ahogy ment befelé. First you should offer obeisances. Először a hódolatot illik ajánlani. Dancing and chanting. Táncolt és énekelt. What did the Brahmin do? We know later on what he's going to do. Mit csinált a brāhmana? Később tudjuk, hogy mit csinál. Did he join in the dancing and chanting? Bekapcsolódott a táncolásba Did és he come and éneklésbe? watch? Vagy jött és nézte? You can bet that a lot of people came to watch. Biztosak lettek abban, hogy sokan jöttek But nézni. over the 4 months, how many people joined in and started participating? Kirtan's happening, let's get there in time, so we're close to him.
A 4 hónap alatt vajon hányan kapcsolódtak be, gondolták, hogy kezdődik a kirtan, menjünk, hogy a közelébe legyünk. Now you had, it isn't like when all the devotees from Navadvip came and they were all like around Caitanya Mahaprabhu, you couldn't get close to him. Nem olyan, mint amikor jöttek a Navadvipi bakták, és mind körülvették Caitanya Mahaprabhut, hogy nem lehetett a közelébe kerülni. As far as Caitanya Charitamrita is concerned, there's only one person with Lord Caitanya. A Caitanya Charitamrita leírásai szerint egyetlen személy volt Caitanya And maybe there's some Mahaprabhuval. others, and here he is. He's in the middle of this temple room. Is it a big temple room, Lord Krishna? Is the temple room big, Rangaji's temple room? És ott, hogy nagy a templomszoba, Rangaji templomszoba. So he's in this big temple room. Ott van ebben a nagy templomszobában. The tendency is get close. És akkor az ember hajlamos arra, hogy a közelébe akar That will kerülni. be the men. The men will come close, ladies will stand and Ez watch. a férfiakra vonatkozik. A férfiak közel jönnek, a hölgyek pedig úgy körbeállnak. You see the Nilachala Mahaprabhu movie. Lehet látni a Nilácsala Mahaprabhu filmet. Men are there, ladies are there. They're all watching Lord Caitanya. Ott vannak a férfiak, és a hölgyek meg mind figyelik az Úr Caitanya. So there was a lot going on. It's just one line. You know, he went and took darshan and then he chanted. But that was a whole lila pastime going on that touched and changed who knows how many people's lives. Tehát a Caitanya Charitamritában csak egyetlen egy sort olvasunk, de közben annyi minden történt itt a kezdelésben, és annyi embernek az élete meg lett érintve, ki tudja, hogy... And meanwhile, thousands of people are coming from surrounding provinces because they also want to see and hear this dancing. És közben emberek ezrei jönnek különböző tartományokból, mert ők is látni akarják ezt az éneklést és táncolást. All right, Lord Caitanya leaves. Jó, akkor az Úr Caitanya kimegy. And he's saying, why are you in ecstasy? És akkor nézi, hogy hát te miért vagy extázisban? And he says, what part of the Bhagavad-gītā is making you so happy? A Bhagavad-gītának melyik részétől vagy ilyen boldog? So Lord Caitanya stops, and now immediately everyone surrounds and wants to know, okay, what's going to happen? És akkor ugye az Úr Caitanya megáll, és akkor mindenki körülveszi őket, és nézi, hogy most itt mi történik. So possibly those people who were joking about the Brahman as well. Valószínűleg azok is, akik csúfolták a brahmanát. So they're thinking Lord Caitanya is going to make fun of him. És akkor azt gondolták, hogy majd az Úr Caitanya is kicsúfolja Anyway, őt. far from it. That's not what's going to De happen. egyáltalán nem ez történt. So the Brahmin explains, no, it's not any particular part of the Bhagavad-gītā. I actually can't read it. És akkor a brāhmana magyarázta, hogy nem a Bhagavad-gītának egy konkrét része okozza ezt, mert igazából nem tudok olvasni. Now then, Kaviraj Goswami says, sometimes I read correctly and sometimes incorrectly. És akkor Kaviraj Goswami úgy írja, hogy néha helyesen tudom elolvasni, néha nem helyesen. So he could read something. Tehát valamennyire tudott olvasni. Why are you doing this? De miért csinálod So ezt? what is the point of sitting, reading a book that you can't? Mi értelme van ülni és olvasni egy könyvet, amit igazából nem tudsz olvasni? Now, these books were illustrated. Ezek a könyvek, ezek illusztrálva voltak. I've seen 400-year-old manuscripts Láttam 400 éves kéziratot, where there's a shloka and a picture. ahol And van the shloka slóka and és the kép. picture. Slóka és kép. And then the shloka is written by hand and the picture is done by hand. There's no printing. Nem volt nyomtatás, kézzel van írva a slóka, kézzel van készítve a kép. So people went to a lot of trouble, and of course this was artists. This is what artists did. They illustrated Shastra. Az emberek nagy erőfeszítést tettek, hogy elkészítsék ezeket a könyveket, és művészek illusztrálták a sásztrát. I don't know what it is I had in my hand either. Nem tudom, hogy mi volt a kezemben, én se tudtam. But well, one was Gita Govinda. De az egyik az a Gita Govinda volt. And of course there that's extremely popular in Orissa. Nagyon népszerű Orisszában. And the other one was supposed to be a copy of some work by Jiva Goswami. A másik pedig Jiva Goswami valamelyik művének a másolata volt. So maybe it was Gopal Champu. Lehet, hogy a Gopál Champu. So books were copied by hand. Tehát a könyveket kézzel másolták. Want to buy a book? Akarsz venni egy könyvet? Okay, I'll rent you mine for so much and you can copy it. Kölcsönadom az enyémet, és lemásolhatod.
So, yeah, you don't distribute many books like that in a day. Nem lehet sok könyvet osztani naponta. But, and who knows whether people can afford it, but you really got serious buyers. Ki tudja, hogy ki az, akinek tellik rá, de igazi komoly vevőkre van So szükség. now the Brahman says, my guru told me to. De azt mondja a brāhmana, hogy a guru mondta, hogy ezt tegyem. Well, first of all, he's a Vaishnava. Először is ő egy Vaishnava. Means his guru's a Vaishnava. Ami azt jelenti, hogy a guruja egy Vaishnava. Who's his guru? Ki a guruja? We don't know. Nem tudjuk. They're all Śrī Vaishnavas. Mind Śrī Vaishnavák. They all know Bhagavad-gītā. Mindannyian ismerik a Bhagavad-gītát. By knowing Bhagavad-gītā means they've got it all memorized. Az, hogy ismerik a Bhagavad-gītát, ez azt jelenti, hogy memorizálták So a you're not a Bhagavad-gītát. Brahmin if you don't know Bhagavad-gītā. Nem vagy brāhmana, hogyha nem tudod a Bhagavad-gītát. If you can't study 700, can't learn 700 verses. Hogyha nem tudsz megtanulni 700 verset. And remember, it's because, well, you know, I don't have time to do that. És valaki azt gondolja, hát nincs rá időm. But they had time because that's what education was about. De nekik volt rá idejük, mert ezt jelentette az oktatás. That's what children started when they were 5 years old. They learned the Bhagavad-gītā. Ezzel kezdték a gyerekek 5 éves korukban, megtanulták a They didn't Bhagavad-gītát. learn other things. They learned to read. They learned to write. Nem más dolgokat tanultak, megtanultak olvasni, írni, Then they started learning Shastra. és akkor elkezdték tanulni a sásztrát. And then through Shastra they would learn other things. És a sásztrán keresztül tanultak meg más And the dolgokat. method was memorization. És a módszer az a memorizálás volt. Jiva Goswami knew the Bhagavatam. Jiva Goswami az egész Bhagavatamot tudta. 18,000 verses. 18 000 verset. So, what to speak of other texts that Vaishnavas learned? Nem beszélve más szövegekről, amit a Vaishnavák We've got a megtanulnak. lot of things in our brains as well, Nekünk is nagyon sok minden van az agyunkban, but that's because we got the wrong things stuffed into our brains at the beginning, csak rossz dolgokat tömtek a fejünkbe a instead kezdetekkor. of those things that will actually save us. Azok a dolgok helyett, ami igazából meg fog bennünket menteni. My spiritual master told me to. De azt mondta, hogy a lelki tanítómestere mondta, hogy ezt tegyem. But it's very interesting. Why would your guru tell you to read when you can't read a book when you can't read? Nagyon érdekes, hogy miért mondaná a gurud azt, hogy olvass egy könyvet, amikor nem tudsz olvasni. Obviously, he didn't have time to teach you to read. Nyilvánvalóan nem volt rá ideje, hogy megtanítsa őt olvasni, He wasn't even concerned about your learning how to read. és nem is érdekelte, hogy megtanulsz-e olvasni. So he put you into this paradoxical situation. Egy ilyen paradox helyzetbe rakott. Lord Caitanya didn't have any problem with that. És az Úr Caitanyának ezzel nem volt problémája. So we could start here. Kezdhetjük itt. What happens when your guru tells you to do something you can't do? Mi történik akkor, hogyha a gurud azt mondja, hogy csinálj valamit, amit nem tudsz Because that's what we're megcsinálni? doing. And this is a pretty absurd thing. És ez egy elég Read the- abszurd dolog. Read the Bhagavad-gītā when you're illiterate. Olvasd a Bhagavad-gītát, amikor írástudatlan vagy. But tasyadevi parabhaktir tatadeve tataguro. But there's a transcendental potency that Lord Caitanya is reinforcing. Van egy transzcendentális potencia, amit itt az Úr Caitanya megerősít. He makes no complaint that the guru told you to do the wrong thing. Nincs panasz, hogy a gurud valami rossz dologra kért meg, rossz utasítást adott. That's fine. Ez jó. Of course, the guru didn't ask you to jump off the top of Rangaji temple. He's just asking you to read what you can read of Bhagavad-gītā. Persze a guru nem azt kért, hogy ugorj le a Rangaji templom tetejéről, hanem azt mondta, hogy olvasd a Bhagavad-gītát. And the guru must have also taught him something. És biztos, hogy tanított is neki valamit a guruja. Because then he says, when I think of the Gita or the part that I can read, I just see Krishna and Arjuna on the chariot. Mert azt mondta, hogy amikor olvasom a Bhagavad-gītának azt a részét, amit el tudom olvasni, hogy csak gondolok a Bhagavad-gītára, akkor úgy látom Krishnát, hogy Arjuna szekerén van. And they're standing they're on the chariot beneath this banyan tree. És ott vannak a szekéren, egy banyanfa alatt, In the middle of the two armies. a két hadsereg között, And Krishna's holding the reins in his hand. és Krishna kezében van a gyeplő, And he's speaking to Arjuna. és Arjunához beszél. And he appears very, very beautiful És and blackish. nagyon gyönyörű, feketés színű.
This is what happens every time I think of the Bhagavad-gītā. Szóval mindig ez történik, amikor a Bhagavad-gītára gondolok. Now, he has spontaneous devotion. Tehát spontán odaadása Now, van. where did he get that? Honnan kapta ezt? Or at least, he has a natural and a spontaneous attraction to Krishna. Tehát természetes, spontán vonzódást érez Krishna iránt. So that Krishna automatically appears in his mind as soon as he reads the Gita. Krishna automatikusan megjelenik az elméjében, amint olvassa a Gítát. This is what happens when you chant Hare Krishna properly. Ez történik, hogyha megfelelően énekeljük a Hare Krishnát. He says, I'm not trying to remember Krishna, it just happens automatically. Szóval nem próbálok emlékezni Krishnára, ez csak automatikusan történik. So similarly, just by being in contact with the Bhagavad-gītā, Krishna comes into my mind. Hasonló módon csak azáltal, hogy kapcsolatban vagyok a Bhagavad-gítával, Krishna megjelenik az elmémben. And actually he's not just seeing Krishna's rupa, but he's seeing a lila. És igazából nem csak Krishnának a rupáját látja, hanem a liláját is. Or at least he's seeing, what are the two types of meditation? Svarasiki and mantramai. Mantra upasana. So he's saying mantra upasana. Ez a mantra upasana meditáció. One frame of a lila. Egy lilának egy képet lát egy lilából, egy elemét. Where did he get this from? And who is Honnan his kapta guru? ezt? És ki az ő guruja? You don't get it from nowhere. Mert nem semmiből kapja ezt az ember. You have to get it from the right kind of A association. megfelelő társulásból jön ez. And our Lord Caitanya is coming to give people spontaneous devotion. És az Úr Caitanya azért jön, hogy a spontán odaadást adja az embereknek. He's not coming to give them regulated devotion. Nem azért, hogy szabályozott odaadást He adjon. just gives them regulated devotion as the means to attain A spontaneous szabályozott devotion. odaadást csak a spontán odaadás elérésének eszközeként So, adja. Krishna, Lord Caitanya Mahaprabhu is very attracted. He's all of a sudden he's just seeing Krishna. És Úr Caitanyát ez nagyon vonzó, hogy itt van valaki, aki csak így látja Krishnát. He says, and now, as long as I keep reading, or whatever you want to call it, Krishna's features appear in my mind. És akkor mondja, hogy és ameddig olvasom, vagy hát aminek nevezni akarjuk, Krishnának a vonásai megjelennek az elmémben. And therefore I can't put it down. I just keep doing it. ezért nem Whatever tudom people letenni. say and people are criticizing. Nem számít, hogy mit mondanak az emberek, hogy kritizálnak az emberek. How did Rangaji react with this Brahmin? Hogy Rangaji hogyan reagált erre a brahmanára? We don't know. Nem tudjuk. He's there also. Ő is ott So volt. he also seeing what is going on. Ő is látja, hogy mi So what történik. does Lord Caitanya say? És mit mond az Úr Caitanya? And now all of these people are there and they want to know, how's he going to react? Ott vannak ezek az emberek, és akarják látni, hogy na most az Úr Caitanya erre hogy reagál. When did this happen? The first day or sometime later on? Hogy ez mikor történt, az első napon, vagy később. But people got the message that here's someone who's an authority on Vaishnavism, on Krishna. De az volt az embereknek az üzenet, hogy itt van valaki, aki egy tekintély a vajsnavizmus szempontjából. He's a very learned Brahmin. Ő egy nagyon tanult brāhmana. So he seems to know everything. Úgy tűnik, hogy mindent tud. There's no scripture he can't quote. Nincs szentírás, amit ne tudna idézni. So it isn't that he just knows his scriptures, he knows all of our scriptures as well. És nem csak a saját szentírásait ismeri, hanem a mi összes So whoever szentírásunkat he is talks ismeri. to, if he talks to the Shaivites, then he quotes from Shiva Purana and so many other Shaiva Ha scriptures. Shiva követőivel beszél, akkor a Shiva Puránát és a Shaiváknak a különböző How do szövegeit idézi. you know all these Hogy things? tudsz ennyi mindent? So I learned when I was in school. Tanultam az iskolában. So they want to know how he reacted. And Lord Caitanya says, you are the authority on Bhagavad-gītā. És az Úr Caitanya azt mondja ennek a baktának, hogy te vagy a tekintély a Bhagavad-gītát illetően. How did all these people who were joking react to this? És vajon azok az emberek, akik csúfolták, azok He's hogy the reagáltak authority. erre? So, Ő a tekintély. so here, Bhaktya Mam Abhijanati. Prabhupada so many times says, Krishna did not speak to a sannyasi or a Brahmin. Prabhupád olyan sokszor mondja, hogy Krishna nem egy szanyászihoz vagy bráhmanához beszélt, He spoke to who? Bhaktosime sakachati. He spoke to his devotee. hanem a baktájához beszélt. And here's a devotee. És itt van egy bakta. And the devotee
is the person who can really understand. És a bakta az a személy, aki igazából meg tudja érteni. So, Lord, I'm not looking at the Bengali phrase, but Lord Caitanya said, whatever you know, that's the purport of Bhagavad-gītā. És most nem keresem meg a bengáli idézetet, de azt mondta, hogy amit te tudsz, az a Bhagavad-gītā magyarázata. So people say, what does he know? What does he know about Bhagavad-gītā? I can't even read it. Emberek azt gondolják, hogy hát mit tud ő a Bhagavad-gītáról, még el se tudja olvasni. Lord Caitanya says, whatever you know, that's what the Bhagavad-gītā is about. És az Úr Caitanya meg azt mondja, hogy amit te tudsz, arról szól a Bhagavad-gītā. Because, and Lord Caitanya is implying, there's something more than you know than you're letting on. És akkor az Úr Caitanya utal arra, hogy igazából többet tudsz, mint ami látszik. Because if you're seeing Krishna, Mert ha látod Krisnát, then you understand Bhagavad-gītā. akkor te érted a Bhagavad-gītát. Then you know what surrender to Krishna means. Tudod, hogy mit jelent a Krisnának Then való you know what meghódolás. manmanabhava madbhakto means. Tudod, hogy mit jelent a So manmanabhava sarva madbhakto. dharma parityaja is in your back pocket. És a farzsebedben van a szarvadharmán parityaja. Otherwise, you don't just see Krishna at will. Különben nem tudod csak az akaratod miatt látni Krisnát. So then Lord Caitanya embraced him. És akkor az Úr Caitanya megölelte Now őt. we've talked about Lord Chaitanya's embrace. Már beszéltünk az Úr Caitanya öleléséről. Embracing is obviously a show of affection. Ugye az ölelés az nyilván a szeretetnek a kifejezése. It's a Vaishnav show of affection. A vajsnavák így fejezik ki a szeretetüket. But on the other hand, Lord Caitanya would impart his mercy to the people that he embraced. És az Úr Caitanya nyilván a kegyét adta azoknak, akiket megölelt. Now he can do it anyway. Ő He amúgy doesn't have to embrace. tudja adni, nem kell hozzá ölelnie, He can just will it. csak akarhatja adni. But nonetheless, Lord Chaitanya is acting like a human. De az Úr Caitanya úgy viselkedik, mint egy ember. And so he's embracing, which means he's electrifying him with his own bhakti shakti. Megöleli, vagyis így átitatja a saját bhakti shaktiával. The Brahmin didn't faint. A brāhmana nem ájult el. Or at least if we're to take that this is the same conversation, it may be multiple conversations. Hogyha ez ugyanazon a beszélgetés alatt történt, lehet, hogy itt több beszélgetés is volt. Remember that some of these things are being recounted 1 year later when Lord Chaitanya gets back in Puri. Emlékezzetek rá, hogy ezekről a dolgokról 1 évvel később van beszámoló, mikor az Úr Caitanya már visszaér Puriba. So did Lord Chaitanya speak all these things to the Brahmin at once or in multiple occasions? Hogy ezeket a dolgokat egyszerre mondta az Úr Caitanyának a brāhmanának, vagy több alkalommal. Well, now the Brahmin says, but when I see you, my happiness is doubled. De itt a brāhmana azt mondja, hogy amikor meglátlak téged, megkétszereződik a boldogságom. He's learned. He knows. Tanult, tudja. So he said, therefore you must be Krishna. Ezért azt mondja, hogy emiatt bizonyára te vagy Krishna. Now, you know, if Lord Chaitanya wants to hide, it's very difficult to unearth him or identify him. Hogyha az Úr Caitanya el akarja rejteni magát, akkor nagyon nehéz őt azonosítani, vagy feltárni. And that's why devotees are very careful, because Vaishnavya Kriya Mukti, even Vaishnavas you can't recognize, what to speak of Krishna. És ezért olyan óvatosak a vajsnavák, mert még vajsnavákat is nehéz felismerni, nem hogy Krishnát. But the people who Krishna can't hide from are pure devotees. De akiktől Krishna nem tudja elrejteni magát, azok a tiszta bakták. Premanjana Charita, they see. Látnak. You know, it's like when you used to play hide and seek. Mint amikor bujocskáztatok. Oh, I see you hiding behind me. Ó, látlak, hogy ott rejtőzöl a fa mögött. So they see. Ők látnak. The Hiranyakashipu said, is your God in the pillar? Hiranyakashipu kérdezte, hogy ott, az Istened ott van az oszlopban? Prahlāda says, yeah, he's there. Prahlāda mondta, igen, ott van. So he can see. Ő látott. So Premanjana Charita, the devotee can see. A bakta lát. So Lord Chaitanya wants to hide from Ramananda Roy, but Ramananda Roy can see. Az Úr Caitanya el akar rejtőzni Ramananda Roy elől, de And that same situation repeats itself on multiple occasions. De Ramananda Roy látta, és ugyanez a helyzet ismétlődött többször. So
So not only he knows the Bhagavad-gītā, not only he's the authority on Bhagavad-gītā, he has spontaneous attachment. Nem csak, hogy érti a Bhagavad-gītát, spontán ragaszkodása is van. He has prema. Nem csak, hogy az autoritás a Bhagavad-gītā tekintetében, de van spontán ragaszkodása és prémája. So he recognized, oh, now yours is Krishna. És akkor így felismerte, hogy az Úr Chaitanya maga Krishna. But then Lord Chaitanya said, don't tell anybody. De akkor az Úr Chaitanya azt mondta neki, hogy ezt nem mondd el senkinek. That means there couldn't have been other people around. Az azt jelenti, hogy amikor ez történt, akkor bizonyára nem volt ott körülöttük más. How did this exchange take place? Vajon ez hogy történt, Otherwise, ez a what's the point of beszélgetés? not telling anyone if there's 100 people watching the exchange? Mi értelme lenne azt mondani valakinek, hogy ezt nem mondd el senkinek, hogyha még 100 ember hallja, amikor ezt mondod? We don't know what happened. Tehát nem tudjuk, hogy pont mi történt. But I'm taking up a lot of time talking about what we don't know. De nagyon sok időt töltök azzal, hogy arról beszéljek, hogy mit nem tudunk. Because I want to just paint a picture of, you know, what is what other things happened. Mert akarok festeni egy képet a számotokra, hogy mennyi minden más dolog is történik. You know, I'm not a fan of impressionist style painting. Nem vagyok a impressionista festményeknek a híve. But impressionist means that if you look at it from close, all you see is brushstrokes and colors. You have to stand back in order to see forms and stuff. De impressionista festmény az azt jelenti, hogy ha közelről nézed, akkor csak ilyen ecsetvonásokat látsz, és hátra kell lépni ahhoz, hogy igazából formákat láss. So with this painting, it doesn't matter how close you look. I mean, unless you stick your nose up against the canvas. Everything has form and texture. Ugye, ezen a képen bármilyen közel mész, ha csak nem tényleg beledugod az orrod a képbe, látod, hogy mindenhol vannak formák. So some of these things may be missing information, but it does paint a picture that there's a lot going on. Tehát lehet, hogy vannak hiányzó információk, de kapjuk ezt a képet, hogy mennyi minden történik. And it gives us a sort of an impressionist picture of Caitanya Mahaprabhu's lila. És egyfajta impressionista képet kapunk Caitanya Mahaprabhu kefteléseiről. Don't tell anybody that I'm Krishna. Nem mondd el senkinek, hogy én vagyok Krishna. Now, very interesting. Nagyon érdekes. Lord Chaitanya taught him thoroughly. Az Úr Chaitanya részletesen tanította őt. He has prema. Neki He volt has préma, spontaneous spontán ragaszkodása. He won't have braja spontaneous attraction. It would have probably been mentioned. Nem vraja spontán ragaszkodása volt, mert az valószínűleg említve lett volna. But he has some level of spontaneity. De valamilyen fokú spontaneitás He's volt a pure benne. devotee, Egy tiszta bakta dedicated volt, to a spiritual ki a master. lelki tanítómesterének szentelte magát. But Lord Chaitanya thought he needs education. De az Úr Chaitanya azt gondolta, hogy tanítani kell őt. It's not enough. Ez nem elég. Did he teach him Sanskrit? Szanszkritot tanította neki? I don't know. Nem tudom, But he taught him. de And tanította. it's here in Caitanya Charitamrita, it's elsewhere, that the Brahman was inseparable from Caitanya Mahaprabhu. És ezt olvassuk a Caitanya Charitamritában és máshol is, hogy ez a brāhmana elválaszthatatlan lett Caitanya Mahaprabhutól. And the Lord Chaitanya instructed him. He instructed him in his philosophy. És az Úr Chaitanya tanította őt az ő filozófiáját illetően. But the point is that it's not enough even to be a pure devotee. De itt az a lényeg, hogy még az sem elég, hogy valaki egy tiszta bakta. Lord Chaitanya wants you to be educated. Az Úr Chaitanya azt akarja, hogy legyél oktatva. Therefore, Prabhupada has given us these 4 books. Ezért adta nekünk Prabhupád ezt a 4 könyvet. We should memorize them. Memorizálnunk kell őket. If you don't have time, don't eat. Ha nincs rá időd, ne egyél. I could say don't sleep, but that's more difficult. Mondhatnám, hogy ne aludj, de az nehezebb. But just eat once a day, take Egyél 3 csak minutes naponta doing egyszer, it, and spend the rest of the time. pár percig, és a többi időt töltsd ezzel. Otherwise, here Caitanya Mahaprabhu is saying that unless he becomes learned, even though he's so advanced, he's not going to actually be able to take advantage of what Lord Chaitanya gave. Máskülönben itt azt mondja Caitanya Mahaprabhu, hogy ha nem lesz tanult, lehet, hogy annyira fejlett már, de még mindig nem fogja tudni elfogadni azt, amit az Úr Chaitanya ad.
And the last thing that Kaviraj Goswami says is he became a great devotee of Caitanya Mahaprabhu. És az utolsó dolog, amit említ Kaviraj Goswami, az, hogy Caitanya Mahaprabhu nagy baktájává vált. Which means that even if you're a authority on the Bhagavad-gītā and a pure devotee, Ami azt jelenti, hogy még ha tekintély is vagy a Bhagavad-gītával kapcsolatban, és egy tiszta bakta is vagy, you have to be a follower of Caitanya Mahaprabhu. Caitanya Mahaprabhu követőjének kell lenned. So there's a verse in Caitanya Charitamrita which I knew in my youth. Van egy vers a Caitanya Charitamritában, Where amit Kaviraj fiatal Goswami koromban says, tudtam, even if you're a devotee of Krishna, but if you don't accept Gora, you are a demon. ami azt mondja, hogy még hogyha Krisnának a baktája is vagy, ha nem fogadod el a górát, akkor egy démon vagy. Or you're denying Lord Chaitanya. Vagy igazából ezzel megtagadod az Úr But he Chaitanyát. is Krishna, so you can't accept Krishna and not accept Krishna. De ő Krishna, tehát nem lehet elfogadni Krishnát, és nem fogadni el Krishnát. So there's some wonderful things to be learned from here. Tehát csodálatos dolgokat lehet itt tanulni. And we're stopping here and we're going to continue on with the others next week. És itt meg fogunk állni, és a többiekről majd a következő héten lesz szó. Our theme is Lord Chaitanya's travels and highlighting his association with devotees. A témánk az, hogy az Úr Chaitanya utazik, és különböző baktákkal viszonoz. And we're unpacking things, and I'm sorry it takes me a long time to unpack. És így kicsomagolunk dolgokat. Nekem ez hosszú ideig tart, így kicsomagolni Kaviraj dolgokat. Goswami gives the example like fluffing out cotton. Kaviraj Goswami ugye ezt a példát mondja, hogy mint amikor a gyapotot az ember így széthúzza. Take a little piece of cotton and then you start pulling it and see how big you can make it. Fogsz egy kis darab gyapotot, és akkor ezt így húzod, nézed, hogy milyen nagyra tudod csinálni. We will continue next week, and the following week then we will not be having Lord Chaitanya's travels. Folytatjuk a jövő héten, és az utána következő héten nem az Úr Chaitanya utazásáról lesz szó. Next week we will start with Venkatabhata and Lord Chaitanya's relationship and discussions with him. És a következő héten Venkatabhattával fogunk kezdeni, és az Úr Chaitanya vele folytatott beszélgetésével. So thank you all very much, everybody. Everyone please stay safe out there, and Hare Krishna. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek, legyetek biztonságban. Krishna, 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 Krishna Hare. Hare Krishna, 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 Krishna Hare. Krishna, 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 Krishna Hare. Krishna, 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 Rakshama. Krishna, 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 Pahima. Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rama, Raghava, Rakshama. Kesava, Krishna, Kesava, Krishna, Kesava, Pahima. Krishna, Kesava, Krishna, Kesava, Krishna, Kesava, Pahima. Jai Radhesha. Jai Shri Radha Shama Sundar ki Jai, Srila Prabhupada ki Jai, Shri Chaitanya Mahaprabhu ki Jai, Jai Jai Shri Radhe.